Szevasztok, szép jó reggelt, srácok! Látom, nem vagytok túlságosan beszédes kedvetekben. Szegény Daru nem kapott azóta se választ. Persze, most fogom kezdeni majd a játékot. Szervusztok! Szia, Predrog, Renta, Edem, Joker, Sokkoló, Belfegor, Zakika, Debulon, Szférakarcoló, Pedi, Lati és Sumi. Üdv mindenkinek! Üdv mindenkinek, srácok! Kora reggeli kezdés, egy kicsit később, mint azt terveztem, de itt vagyok. Összeszedtem nagyjából minden fontos információt, amit így szerettem volna veletek megosztani. Elmondani, mielőtt elkezdem a játékot, vagy majd közben elmondom a dolgokat. Úgyhogy nem húzom itt nagyon az időt, mindjárt el is indítom a gémet. Szia, jó! Szevasztok, szevasztok! Na, Lati, hát jó szórakozás majd a gamehez, jó szórakozás mindenkinek, aki majd csapatja ezt a csodát. Na, hát hogyha már Konix is itt van, szia, akkor most már tényleg kezdhetünk. Invító nézők? Arci barack, köszi szépen a 4 hónapot, srácok, peregjenek a szövegek. Na, akárhányszor indítom el, úgy néz ki, hogy shaderezni fog a játék, pedig direkt elindítottam stream előtt. Na, se baj. Srácok, gyerekkorom első fantasy szériája, aminél annyira meg voltam őrülve, hogy mindenkitől kölcsönkértem a könyvet, hogy el tudjam olvasni a legújabb. Nekem te itt nem. Szóval, hogy kölcsönkértem a könyveket, mert a szüleim nem vettek Harry Potteres könyveket, úgyhogy muszáj voltam kölcsönkérjem, és talán innen indult el igazán a rajongásom a fantasy világ irányába. Még olvastam a Harry Potter és a Varázslók háborúját is, ami egy magyar készítmény, pontosabban Juhász Uralannak az írása, nem tudom, hogy ti azzal mennyi vagytok képbe. Nekem az nagyon tetszett. Az még a hetedik rész megjelenése előtt készült el, az a fanmade íromány. Hogyha esetleg azt eddig még nem olvastátok, és nagy Harry Potter fanok vagytok, akkor azt tudom amúgy javasolni. Illetve olvastam, hát sajnos csak olvasni volt lehetőségem, az Elátkozott gyermeket, de szívesen amúgy megnézném, hogy milyen az a színdarab. Ha jól tudom, annak készült el eredetileg. A játék nem mozgatott meg igazán, hiába jelentették be, hiába mutattak róla egy csomó mindent. Engem nem nagyon érdekelt ez a Hogwarts Legacy. Semmi csináló nem volt számomra a trélerekben, viszont ahogy az elmúlt hetekben mutogattak egyre többet a gameplayből, annál inkább csigázott fel a dolog, és annál inkább kapott el a hype, pedig hát tudjátok, hogy én nem nagyon szoktam felülni a hype vonatra. Ez egy open world-szerű, a God of War-nál nyíltabb, de annál inkább gazdagabb Roxford és környezetét bemutató játék. Nagyon-nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy milyen. Hivatalosan 10-én fog megjelenni PS5-re, Xbox Series-re és természetesen Windows-ra. A PS tulajok azok még külön küldetést is kapnak a Roxmorz-ba. Április 4-én jön PS4-re, Xbox One-ra, és július 25-én pedig még Switch-re is elérhető lesz. Ezt a gémet egyébként az Avalanche Software fejlesztette, amelyik stúdiót egyébként a Warner Brothers megvett 2017-ben, újra nyitotta őket, és saját gémeket kezdtek el fejleszteni. Talán az első a Verdák
verdákos játékot csináltattak velük. Úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy mit hoztak össze a srácok. A játék nagyjából 60 euró. Nagyjából 60 euró, azért mondom nagyjábolnak, mert hát nyilván Steamen 60 euró, de a PlayStation Store-ban, meg ha hiszem még Epicen is elő lehetett rendelni, még meg is lehet venni, ugye? Ott forintosítva vannak az árak. Aki viszont szeretne már most játszani, így 7-én, PC-sek csak este tudnak, hogyha jól tudom, azoknak ez 70 euró lesz, és kapnak az Early Access mellé Testral Mountot, sötét varázsló szetet, sapkát, és még egy saját arénát is, tehát hogy ilyen sötét varázslatos arénát is, ami egyébként úgy hallottam, hogy elég menő. Nagyjából 35 óra egyébként végigjátszani a sztoriát, és ilyen 70-80 lesz kimaxolni, hogyha valaki 100%-olni szeretne. Két külön storyline lesz, az egyik az ilyen sötét varázslók által támogatott kobolt lázadás, a másik pedig egy professzor segítségével ősi mágikus titkokat kell felfedni. 5 évesként fogunk kezdeni egyébként a játékba, szóval egy csomó mindent majd pótolnunk kell, de ezt szerintem jól megírták, hogy miért tudunk ennyi mindent megtanulni, meg ilyenek, úgyhogy kíváncsi leszek, hogy ez mennyire lesz így majd király. Lesz döntéshozatal, mint egy Witcherbe is például, sok párbeszéd közül választhatunk, de morálrendszer nincsen, berendezhetjük majd a szükségszobáját, dönthetünk arról, hogy melyik házba sorolódjunk be. A házakba lesz, mindegyik házba lesz lehet egy segítőnk, majd egy arc, aki majd segít a kalandjaink során, de ha nem akarunk ilyet, akkor lesz természetesen egy házi manó, aki segít. Mi az, ami még érdekes? Lehet befogni legendás állatokat, etetni és szórakoztatni őket, lehet seprülni és hipogriffen is repülni, lesznek főben járó átkok, és természetesen más karakterektől eltanulható varázslatok. Ennyi. Nagyjából ennyi. Ami így érdekes. Ne zavarjon meg titeket az, hogy kontrolleres jeleket láttok. Én PC-n fogom játszani a gémet. Ugye ezeket a beállításokat már megnéztük tegnap este. Igen, ezt is elolvastuk. És hát azóta se linkeltem össze az accountomat. Bár hogyha megtenném, akkor lenne nektek Twitch drop. Úgyhogy ezt lehet, hogy megtesszük. Mert elvileg már mától lesz Twitch drop. Úgyhogy én itt nyomkodok ilyen gombokat. Egy pillanat, türelmeteket kérem. Na. Kaptam is ilyen kódot. Azt mondják, hogy gyorsan összekötöm. Na. Egy pillanat, srácok, ne haragudjatok, ezt elfelejtettem meglépni. Hát úgy néz ki, hogy még nem is volt accountom. De mindjárt lesz. Mindjárt lesz. nem tudtam, hogy nincs ilyenem. Úristen.
válasz házat, patrónus vandot. Aha, persze, mindjárt választok. Azt írja, hogy something wrong. Biztos azért, mert most csináltam meg a felhasználómat. Igen. Azt kérdezi, hogy river or forest? Mert a forest. Egy Mowgli szeretne, tehát hogy egy Mowgli konfrontálódik velünk, és azt mondja, hogy mi az, varázsló vagyok, vagy bossy. Négy goblet, nem tudom pontosan az mi, kupa. Serleg van lehelyezve, melyikből fogok inni. A titokzatos fekete lötyi. Ezt amúgy veletek meg lehetett volna csinálni. Van arany itóka, ami annyira fényes, hogy már bántja a szemet. Mert a titokzatos fekete lötyi. Természetesen olyan szeretnék lenni, akit félnek. Hogy szeretném, hogy emlékezzenek rám? A nagy, a bölcs, a botor, vagy a jó? Hát a bölcs. Mert a bölcs. Nem. A nagy Yeahunter. Milyen pettet szeretnék magamnak választani? Hát mehet a cica. Milyen cicát szeretnék? Mehet a Siami. Hát ez most itt mennyi kérdés még? Jézusom. Nézzek, hát itt rengeteg kérdést tesznek fel, srácok. Mit szeretnénk? Aha. Mehet a tanulmányozás a vámpírokról. Szín fekete vagy fehér? Mehet a fekete. Na. A Teslek süveg meghatározta, hogy én mardekáros vagyok. Srácok, én mardekáros lettem. Na jó, és akkor most már össze vagyok. Patrónus. Most akkor addig nem vagyok összekapcsolva, ameddig... Ezt most komolyan böngészőbe kell megcsinálni? Tehát, hogy böngészőben van ez a besorolás, srácok? Csak már akkor mutatom, tehát hogyha... Ha most ez ott van, akkor... Nem? Hát akkor ez most micsoda? Akkor ez most micsoda, amit én csinálok? A játékban van? Oké. Okay. Jó. És akkor most... tehát, hogy... Miért nem tudom összelinkelni az accountomat? Tehát, hogy itt feltesz 8 millió kérdést. Én csak szeretném összelinkelni az accountomat, ehhez meg azt mondja, hogy komplítálni kell a hülyeségeket. Jaj, srácok. Discover your wand. Jó, hát itt megadunk ilyen hülyeségeket, tehát most... Nagyon aranyos meg minden ez a dolog, hogy így kell összekötni az accountot, de hogy légy szíves. Tehát, hogy én csak össze szeretném kötni az accountomat. Jaj. Nem baj, ezen legalább
Tehát, hogy most már ti is tudjátok, hogy ilyenen át kell mennetek, hogyha szeretnétek összekötni az accountotokat. Nem, ez még nem a játék. Na, el se hiszem, sikerül. Na, most már megvan. Harry Potter Fan Club Connected. Na, most már meg tudom nektek mutatni itt a dolgokat, ne haragudjatok. Ez akkor most mégiscsak tudja a rendszer, hogy én mi akarok lenni. Claim online rewards. Na, mindjárt amúgy lesz Twitch drop is most már, ezt azért csinálom. Ha legyen nektek Twitch drop. Jó. Oké, tehát hogy itt a claimelésre csak rá kellett nyomni. Na, hogyha megcsináljátok ezt az account összekapcsolást, akkor kaptok egy maszkot, meg egy ruhát is. Nagyszerű. Nagyszerű. És akkor most már csak a Twitch drop kell. Na. Srácok, most már lehet Twitch drop. Tehát, hogy most már, amikor élesítik a Twitch dropokat, most már lehet. Tehát, hogyha láttok majd a következő pár percben, akkor szóljatok, légy szíves. Ha itt töltöd ki, akkor automatikusan beállítja neked a játék, de ha nem tetszik, meg tudod majd változtatni. Köszi szépen Mira a visszajelzést. Köszi szépen. Köszi szépen. Na, ilyen beállításokkal fogunk amúgy játszani, ezek itt az ajánlottak. Elvileg ez itt minden ultra. Amikor azt néztük, hogy ez a benchmark gomb, ez itt benchmark-olna, akkor ez gyakorlatilag csak egy detektálja a rendszer, hogy milyen gépetek van, és automatán beállítja a dolgokat. Na, én itt láttam olyat, amit már rögtön ki akarok kapcsolni. Méghozzá itt láttam. Nem lesz ray tracing, bár amúgy megnézhetjük, de szerintem az fájni fog nekünk. Igen, a motion blur meg a kromatikus aberráció az így ki van kapcsolva. Kockaszámokat is kapcsolok nektek gyorsan. És akkor megnézzük a ray tracinget. Meg fogjuk kapni ezt csúnyán, srácok. FPS-be biztosan. Azt majd kikapcsoljuk, hogyha nem jó. Most már kezdődik. És peregjenek a szvegek Senseinek. Köszi szépen, srácok, a támogatásaitokat. You have returned. Ott van Weasley professzor. Felvettek minket a Roxfordba. 5 éves tanulóként. Így van. Na és már be is állíthatjuk magunkat. Tehát nem első évesként fogunk kezdeni, hanem 5 évesként, de hát nyilván be kell majd pótolnunk mindent. De szerintem ez így pont passzol. Pont passzol. Most nézegethetem ezeket a preseteket, de úgyis mindjárt beállítjuk magunkat rendesen. Már hogyha erre van mód. Előtte hova járt? Hát mivel be kell pótolnia mindent, ezért gyanítom, hogy sehova nem járt. Ez a játék nálad már most goty? Hát de még nem történt semmi. Ez szimpatikus arcberendezés.
Várjál. Ja, jó. Azt hittem, hogy fokozatosan fogunk lépkedni. Jó. Jó, és akkor azt mondja, hogy szemüveg. Aha. Micsoda szemüvegeket lehet már itt állítgatni rögtön. Nincs szükségünk szemüvegre. Ebben a világban nem mindenki szemüveges. Itt egy kis időt el fogunk tölteni, srácok. Amíg szépen beállítjuk, hogy hogy nézzen ki a karakterünk. Azért, ha valahol ebben a játékban számít, hogy néz ki a karakterünk. Tehát, hogy nem first personbe fogunk játszani. Itt már akár nő is lehet a karakterünkben. Ezekkel a frizurákkal. Meg nem mondanám, hogy srác karakterről van szó. Nem, olyan fura, hogy összekeverik már a fiú hajakat a női hajakkal. Na mindegy. Én itt azt hiszem az elején láttam jókat. Na, ez nekem tetszett. Így van, ez nem a jelenkori, mi az? Ez nem jelenkori, ez a game. Amúgy ez is tetszik. Na ez lesz a miénk. Na, közben kérdezem, srácok, hogy megjelentek a Twitch dropok a csatornán, vagy még nem tudjátok azokat gyűjtögetni? Vagy még nem is aktív ez a kampány? Ó, hát Weasley szint is tudunk beállítani. Én ilyen átmenetet szeretnék. Olyat nem lehet? Még nincsen Twitch drop? Lehet, hogy még nem is aktív. Máshol van Twitch drop, srácok? Jó, itt csak a haj van. Komplexió. Azt mondja, hogy mit lehet itt állítani. Mennyire legyünk szeplősök például. Csak este lesz? Jó, hát akkor mindegy. Én azért beállítottam, srácok. Rajtam nem múljon a dolog. Jó, nem akarunk szeplőt sem. Nem tudom. Én nem nagyon szeretek ilyeneket állítani. Nem vagyok annyira roleplay játékos, hogy így egy karaktert alkossak magamnak, ahol sebek meg mit tudom én, mik vannak a karakteremen. Nem tudom, hogy ti szoktatok-e ilyet állítani. Nem baj, hát este is játszunk vele. Mit szóltak? Aha, na ez már a szemszín. Én olyan szép barnát szeretnék, mint az enyém. Ez most nagyon közel kell hajolnom, mert nem látom.
Na, ez amúgy barnának tűnik. Ez nem olyan szép barna. Szép kéket is lehet beállítani. Olyan fura, hogy nem lehet... Amúgy lehet, hogy ezt a karakterkreálást itt PC-n egérrel könnyebb. Ez nem tetszik. Amúgy szép a szem a játékban. Hát, nem tudom. Lehet, hogy nekem ilyen. Istenem, és az elejére nyomtam. Hát nekem valami ilyesmi, azt hiszem. Nem lehet zoomolni? Nem, sajnos nem, csak forgatni lehet. És a D-paddel is ezt csinálom, meg az analóggal is ezt csinálom. Na nézzük. Szemöldök színe. Az is jó lesz a fekete. A triggerekkel váltok. Ja? Triggerekkel azzal is forgatok. Na, ilyen vastag szemöldököm nincsen. Amúgy nekem valami ilyesmi. De határozottan nem ilyesmi. És nincs benne ilyen vágás sem, meg olyan sem. Azért vannak itt durva szemöldökök. Na, azt hiszem nekem valami ilyesmi. Jó. Sziasztok, üdv mindenkinek. A voice van. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. It was wonderful. I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Nem tudom egyébként, hogy mennyire fogja elősegíteni a gaming világot az, hogy már nem lehet férfi meg női karaktert csinálni. Nem tudom, hogy ez mibe viszi majd előre a világot, vagy a gaming világot, de biztos erre szükség van. I'm eager to get to Hogsmeade. A few that was quite something. Ez nem tetszik. I am indeed a student, but it was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. That was quite something. I'm eager to get to Hogsmeade. Ez nem, tehát hogy lehet állítani a hang tónusán, de hogy I am indeed a student, but I could very well be able to help you. Ez, tehát hogy hallatszik, hogy nem természetes. It was wonderful. I believe I'm really going to enjoy this class. És ez sem. A few cobwebs and some dust. Nincs női karakter, srácok. Tehát van a karakter, ami rendelkezhet női tulajdonságokkal, meg férfi tulajdonságokkal. De ami ennek akarod, olyan lehetsz. Mert a normál... Na. A witch nem az. Ja? Igen? Ez lenne az? Oké. Addig még nem jutottam, srácok, még a nehézségállítás meg az elnevezésnél tartok. Ez igazából csak annyi, hogy milyen hálóteremben szeretnék lenni. Gondolom én. Tehát, hogy ez nem... Jó, legyen. Ez egy ilyen halvány megfogalmazása annak, hogy fiú vagy lány. Rosszul vagy a hiperszenzitív URPC világtól, amiben ma élünk. Én nem tudom, hogy ez, ami például itt a karakterkreálásban van, ez miben viszi előre a gaming világot, illetve a világot. Nem tudom. A férfi is lehet boszorkány, így van, és a nő is lehet mágus, így van. Na, mi lesz a nevünk?
Tehát first name Yeahunter, last name a családunk, a nemes és nagy családunk. Nem lesz Osiris, nem lesz Osiris. Bár lehet, hogy az kéne legyen. Vandam! Ez nagyon jó. Szóval... Nemes és nagy család. Gandalf. Gandalf, mint first name, az tetszik egyébként. Az tetszik. Jaj, nagyon jó. Nagyon jó. Na hát, nemes és nagy család. Jaj. Nem szabad komolytalannak lenni, azt már most tudom, hogy nem akarok komolytalan lenni, pedig nagyon szívesen eltrollkodom, de nem akarok komolytalan lenni. Ennek gyorsan meg kell születnie. Jó, amúgy nekem tetszik a javaslat, hogy Yeahunter családból. Ez tetszik amúgy. Amúgy ezt adom. Na, let's go! It appears we are almost ready to depart. Fig, professor. It's a pity we didn't have a bit more time to spend on spellcasting. I presume you've been practicing the spells we worked on. I have, Professor. Well, I'm quite sure I've never seen anyone take so quickly to a second-hand wand. You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I appreciate you working with me before the term begins. De jól nézett ki amúgy. George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. I've apparated to more vaguely defined destinations than this. Though I confess I may have miscalculated slightly on my first try. Gave quite the fright to some theatergoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Of course. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start-of-term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as your young charge here doesn't mind me tagging Srácok, teszek egy kis hangot a játékra. After you. Ages since I've been to the castle. Would be good to see the old pile Így jobban of fogjátok rocks. hallani. És akkor ez már... Ez a hintó már tesztrálal ment? Ezek szerint? Ez más játékban bug lenne, hogy a semmi vezeti, itt meg rendes feature. Kicsit hangos? Glad I caught you before you left for Scotland. Just barely. And who is your traveling companion?
A new student. Egy új tanuló. Yes, sir. I'm starting school as a 5th year. Na, 5. évesként kezd, ugye? It is indeed. None of the faculty has ever heard of anyone being admitted to Hogwarts so late. Ilyenre nem nagyon volt még példa, hogy 5. évesként kezd valaki. will have been honing their magical skills for 4 years now. The headmaster asked if I could get our new student up to speed a bit before the term begins. És ezért fogunk mi gyorsabban tanulni. Professor Fig is not only an exceptional teacher, he's also a remarkably intuitive Hogy and dicséri. gifted wizard. Fig professzor. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far at the ministry. Have you seen this? Na most vezetik fel az egyik sztorit. I have. Opinions differ as to how great a threat Ranrock really is. A koboldok lázadását. Although I've yet to convince my colleagues at the ministry, I believe he is a significant threat. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his activities. Before I could respond, I received this. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Valószínűleg a kobold elől kellett elhozni ezt It looks like goblin a tárgyat. metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Mi látunk ragyogást, ők viszont nem. Merlin's beard. Merlin szakállára. We did. Wow! Az igaz, srácok, hogy magyar mennydörgő is lesz a játékban? Na és megjelentek a tesztrálok. Jaj. The key! Give me your hand! Mókus. Are you all right? You're hurt. Perhaps a bit. Megjelent a HP bár is. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will right you in a second. What happened? Poor George. I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Attacking a carriage mid-air? A typical dragon would never... Egy hagyományos sárkány sose támadna rá. Sir, where are we? Támadna rájuk. I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key. An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. Tanévnyitóra I'm megyünk. feeling better, sir. Renta. If you'd like to look around a bit. I would. A levél dátumozása alapján. We've no idea who created this port key. Szóval ez egy zsupszkulcs volt. Ez egy zsupszkulcs volt, amit megfogtunk. Ha jól értem. Ti is így értitek, srácok? Wow! És ez még csak... Ez még nem is csak a... Ez még csak nem is a Roxford.
we're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... portkey was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that portkey to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right, and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Kíváncsi vagyok, hogy ott hogy fogunk majd átmenni. Nagyon kíváncsi vagyok. És el is kezdődött a questünk. Elkezdődött a quest. Nem tudom, hogy meddig fogok kontrollerrel játszani. Lehet, hogy egérbillentyűzet lesz belőle, csak kíváncsi vagyok, hogy így van-e így DualSense támogatás a játékhoz például. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Jó a grafikája, ja. Szép a látvány. Hogwarts Castle was built by, and is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the portkey, but I am certain it was to do with that search. Ah, there's the path down below. This way. Na. But sir, why was your wife searching for evidence? Azt mondta, hogy menjünk le. Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. But magic is no different than any power. Lehet, hogy a professzor arra szeretné, hogy menjünk, de itt valami más van. Is that ice? It's not cold enough here. It appears to be a sort of enchantment. Ez valami bűjbáj. Someone wanted to block this path. Valaki nem akarja, hogy erre menjünk. Na, közepére kell koncentrálni. Igen. Megcsaptuk. Wow. Targetet is lehet választani. A jobb analóggal. Na, most már szét tudjuk szedni, srácok, a köcsögöket. Na, minden egyes varázslással egyre ügyesebbek leszünk. Azt nézzétek, háttal nyomta. Hát ez nagyon menő ez a srác. Én csak körül akartam nézni, és így valami megfogta a kamerámat, hogy nézz oda, Yeahunter, nézz oda. Na, ez az már is. Az első ládánk. Hát jelenleg a köcsögök szétszedésének nincs semmi értelme, azon kívül, hogy elvileg jobbak leszünk a varázslásban. Amúgy király. Hát sajnos a köcsögökben nincs loot. Ha valaki valakit az érdekel, hogy milyen gépen van, akkor a Twitch-es leírásban ott van. Ez az első, de nem ez az utolsó, hogy ilyen menő dolgokat fognak csinálni a környezettel.
Ez az, highlightolj még nekem dolgokat, én nagyon szívesen szétszedem. Nagyon kielégítő a varázslás. Hát nyilván azért tettek ide ennyi köcsögöt, hogy az emberek itt varázsolgassanak. Na mindjárt kiderül, hogy hova hozott minket ez a zsupszkulcs. Mi ez a hely? That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Keresünk valamit, ami nem ide való. Aha, jó. Ez ilyen használt pálca, hogyha jól értettem. Professor, it's a mural. Tehát, hogy ez nem az övé. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. Igen, azért csapkodom a köcsögöket, hát ha az egyikbe lesz loot. Az a helyzet, hogy ezt most itt jól megnéztük, de hát a minimap mutatja, hogy valójában körbe kell mennünk. Professor, this statue. This may have been his home. Ez az ő otthona lehetett. Ez az. Mi nem tudok semmi ilyeneket, Flash, hogy így miféle végigjátszások lehetnek. Úgyhogy én csak így játszok vele, mert jó, de nincs semmi se így előre eltervezve. A zene direkt ilyen furcsa, mintha nyúlna a szalag. Sajnos ez a Twitch player hibája, ha nézed a streamet egy fél percig, 2 percig, akkor utána megjavul. Professor Fig. Wow! Mi ez a bűbáj? How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. Megint investigáljuk. What in Merlin's name? Godric's heart. Ez még egy zsupszkulcs volt, nem? I don't believe it. Tuti. Valami second van, vagy nem is tudom, hogy fogalmazták, tehát hogy ez egy second van, ami nála van a karakterünknél. Ez itt egy kobold. Wow. Wow. Azt a rohadt, srácok. Azt a rohadt. Ja, igen, olyan bankos beütése van ennek a résznek. Aha, ő egy bankár. Ja, ez ilyen izé. Ez ilyen zsupszkulcsos bejárat. Just a moment. VIP bejárat, igen. Welcome to Gringotts. Ja, ez a Gringotts. Wow. Vault number 12, I presume. Ők már rögtön tudják, hogy a 20-as. A 20-as szép.
The key? Hmm? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. Ja, mi? This way, then. 12-es, igen. Igen. Az. Stay close. Milyen konzolon játszok? Hát a címben is írt a PC nevű konzolon. Keep your hands inside the cart if you don't wish to lose them. Szerintem nem mindegyik kobold olyan szemét. How many vaults are there? Hundreds. Egyébként. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. Aztán. Nekem már az a rész is a Harry Potterben, amikor mennek széfet rabolni, már az is amúgy nagyon tetszett, mert ki tudja, hogy mit rejt a Gringotts. És az, hogy itt vagyunk, igen, itt volt az a vízesés, ami lemos mindent. Ja. Ami lebuktat. De jó. Ez a 12-es szép az egyik az első széfeknek. A Gringotts alapulásakori szép. Na, ő már mogorvának tűnik. Momentous day. Az a karperec, az kíváncsi vagyok, hogy mit jelezhet, ami ott volt. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Ja. Like the glow you saw on the portkey container. No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Ezt látta a sárkány nyakán is. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are. Hát ez beszarás, srácok. Tehát, hogy a Gringottsnak ilyen részét is láthatjuk. Azt a rohadt. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12. 100 évvel, több 100 évvel ezelőtt fértek hozzá ehhez a széfhez korábban. Vault 12. Thank you for your help. What do you suppose we should be looking for? Mit kereshetünk? Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait. Best of luck. Professor? That was certainly unexpected. Tehát, hogy hozzáférést biztosít, aztán be is zárja. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps. Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Tudom, hogy... Ready your wand. Tudom, hogy melyik házba akarok kerülni? Nem. Na.
Aha, jön a piros, aha. De érdekes ez a varázslás. Erre kíváncsi leszek majd, hogy milyen. Ó, értem, tehát megölték a George-ot, azért láttuk a tesztrát. Ó, értem, srácok, hát én nem akartam elhinni, mert ahogy láttam, ahogy elhoppanált, azt hiszem az hoppanálásnak hívják, akkor ezek szerint meghalt. Akkor ki az, aki... Rosszul láthattam. A vezető hoppanált el, nem George. Ó. Ez sok mindent megmagyaráz. Na, Revelio. Egy ajtó. Jól néz ki amúgy a varázslat. I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw De in jól the néz ki. container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Lumos! Na, még egy zsupszkulcs. This is no ordinary vault. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. Szóval valamiféle teszt, azt kérdezi. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Köszi szépen, Flash. Köszi mindenkinek. Revelio. Szóval megtanultak a Reveliót. I see something up ahead. What is it? That glow again, but on the floor. Nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz a magyarázat arra, hogy mi látunk ilyen ragyogást. What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. Megváltoztattuk a What padlót. statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. És ha mi is oda térdelünk? Revelio. I presume this is Oh. what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Akkor meg kell mondani a professzornak, hogy hogy álljon. És akkor megtanuljuk a Lumos, mert a tükörkép a fény felé mozog. Akkor varázslatot így tanulunk meg. Aha. És hogyha már megtanultuk, akkor már el tudjuk nyomni. Jó, automatikusan berakta. Igen, na nézzük. R2 és a háromszög. Lumos. Well done. Now the reflection is turning towards me. It does follow the light. Jaja, ez csak a tanulási folyamat, ahogy megtanulunk egy varázslatot. Protego! Hát a professzor megoldja nekünk itt a dolgokat. Le kell védenünk az ellenséges támadásokat. Jaj. Aha.
Tehát jelzi a fejünk fölött, hogyha védekeznünk kell. Tehát triggerrel támadunk, és háromszöggel védekezünk. Wow. Professor! Professor Fig! Na, Professor, mehet. where are you? Mehet a This Lumos. isn't good. És Where am I mutatják supposed to így egy go? síkok, hogy merre kell menni szerintem. What's happening? Ahogy Wisps lépünk of egyet. magic seem to be leading me somewhere. Ja. Ja, amúgy fluid nagyon a játék. Nagyon fluid a játék. That's where they're leading me. Egy újabb ragyogás a földön. Egy újabb tutoriál rész. Lumos. Ja, nyomni kell egy reveliót. I suppose I'm on my own this time. Lumos. Na hát az egyik az így van. Másik így. Van egy harmadik is, tehát igazából... It seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out. Akkor ez ilyen puzzle-özés lesz. Potato! Stupefy! Aha, lehet target lokkolni is. Stupefy! De jól nézett ki, hogy így egy picit megállt az idő. Lehet counterözni is. Lehet counter attackot is nyomni, és akkor lesztanoljuk az enemit. És hogyha időben... Tehát gyakorlatilag lehet parrizni, na ezt kerestem. Pont a támadás pillanata előtt nyomjuk meg a protégot, akkor mi az, parrizünk. Honnan látom, hogy kell defense nyomni? Majd nézd meg, a karakter feje fölött megjelenik egy ilyen kis sárga kör. Na. Ja, ez sikerült, és extra damage-et nyomunk rájuk. És aki lesztánolódik, az Ferrit kapott. Igen, ilyen Spider Sense-szerű a dolog. Na most már futni is tudunk. Itt van újra ez a jel. Azt a rohadt, de jól néz ki. Csak ámulok, srácok. Mi baj lehet, srácok? Oda megyünk középre. Revelio. Jó. Ez valami kis flaska lesz. Így van, a híres Yeahunter családból. Igen. There you are.
Na, megjött Fig professzor. What is this place? I don't know. But I found this floating above that basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. Emlékeket fogunk nézni. I wonder. Ezek valakinek az emlékei. De jól néz ki. Follow my lead. A merengő, tényleg úgy hívják. Nem jutott eszembe. Hát ő csak így itt varázslol ilyen oszlopokat. Meg ők, ahogy látom. All is in place. The portkey is well hidden, perhaps too well. I wonder if the path we've created may be impossible to follow. Azt mondja, Konix, ez Osama. Ancient magic as I can. Your ability to see what cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with powerful secrets, with knowledge others will. A kőműveseknek meg semmi munkájuk, hát igen. De hát, hogy ő egy kőműves mágus. The witch or wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. De direkt állították ezeket a próbákat. We've done all that we can. Egy kiválasztottnak állították ezeket a próbákat, hogy ő érdemes lesz a tudásra. That's what you're seeing. The glow that surrounds. Most már ő is látta azt a ragyogást. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam George-nak a felesége volt, vagy Fig professzornak? Akkor gyanítom, hogy George-é. Valószínűleg George-é lehetett. And you, it seems, are the key to understanding why. We were. It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. Ő a lázadó kobold. Right. Ranrock. Seems George-nak a felesége volt, aha. precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. Rackham Why voltja. are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let bygones be bygones. Sir, they have the key to the vault. Choose your next words wisely. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have them. Szegény. I have no patience for traitors. Árulónak mondta. Where were we? I'm not giving you anything. Well, perhaps your young friend here will be more helpful. Tehát Your Right azt mondta, szóval szerinted a Figé lehet? Hát valamelyikük felesége. Ajaj. Ajaj. Hát igen, itt elkezdtek gonoszkodni. Szerintem igen, valószínűleg a tervezők számoltak azzal, hogy itt küzdelem fog menni azért, hogy megszerezzék azt a tudást. És ide raktak egy őrzőt. Bár nem tűnik valami erősnek ez az őrző.
Húha, ez az őrző nem nagyon tud kardozni. Bár lehet, hogy pont megvédte őket. Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are Nem hatott a koboldra a mágiája a professzornak. It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Ez akkor már Roxford lesz. Ja. Ja, jól hallottam. Tehát aki megtervezte ezeket a kihívásokat, az azt szerette volna, hogy ide jöjjünk. Tehát úgy néz ki, hogy a megoldás itt lesz valahol. Roxfordban. Yeah! Nagyon jól megcsinálták ezt a prológus, srácok. Ez a prológus 10/10 eddig. Nem tudom, ti hogy vagytok velem. Oh, good. We haven't missed the sorting ceremony. I'm no expert, but that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I Jól can. értettem, hogy lemaradtunk a besorolásról. For the moment, I ask that you keep all that's happened this evening between you and me. Of course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? Ja, még épp időben vagyunk? Hopp, na tessék. Kukucs. Azt hittem, hogy pont lemaradtunk. Hát, szerintem mi leszünk az utolsók. Phineas, Nigellus, Black. Egy Black. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. Tehát egy Black professzor. Ő az igazgató? Complications. Complications? It seems the goblin problem has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Pedig micsoda jó kalandjaink voltak erre, itt van ez a izé. Black professzor. Professor Weasley, we've one more to be sorted. És Weasley professzor. Welcome. You're just in time. Have a seat. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? Na, megszólalt a Teslek süveg. You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. Black professzor sokat segít Dumbledore-éknak? Komolyan? A kalandozást alig várom. I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds. Indeed.
Much can be gleaned by having an adventurous spirit, but your professors have a great deal to teach you as well. Interesting. You've recently learned that you possess a rare ability. I detect a growing sense of ambition. Sziasztok, sziasztok. Power. Perhaps you belong in Slytherin. Ugye ezt az alapján gondolja, hogy így összekötöttem, tehát hogy elindítottuk a játékot, és összekötöttem az account, tehát a VB accountommal a játékot. És ott vannak ilyen besorolások, meg pálcaválasztások, meg patrónus választás, szóval hogyha vártok még a játékra, hogy játszassatok vele, akkor azt érdemes még megcsinálni, így a böngészőben. Mert akkor igazából itt most nem kell azon agyalnotok, hogy hova akartok kerülni. Mert a Mordekár. You belong in Slytherin. Nekem a Warner Brother account meg elkészítése alatt volt. Beírtam, hogy account.vbgames.com/devices, ott beírtam a kódot, és akkor így ott dobta fel. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Szerintem nincsenek olyanok, hogy Oxféra karcolom. Annyi van, hogy a legtöbb sötét varázsló a Mardekárból került ki. De nincsenek jók, szerintem. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm Professor Weasley. Úgy tudom, hogy lesz majd Quidditch amúgy a játékban, de így alapból az alapjátékban nincs, majd kiegészítő vagy DLC formájába érkezik. Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show you to your common room. Right this way. Hát azért nem láthattátok, hogy hova dob a játék, mert ott már ott volt a kódom. I can be quite resourceful. I suspected as much. This is the entrance to the Slytherin common. Na, Mordekár bejárat, srácok. One must simply speak the correct password. Aspiration. Very well. Aspiration. Well done. Now, go on in and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Mardekár, igen, a Slytherin. Te Ravenclaw-s akarsz lenni? Na, kíváncsi leszek egyébként, hogy miben lesz másabb majd egy másik ház. Na ugye ez ahol most vagyunk, ez a mágusok hálóterme, azaz a férfi-fiú varázslók hálóterme, de mehetünk volna a nőköz is. Ez rajtatok áll. I suppose some introductions are in order. Na, be kell mutatkoznunk Imeldának, Omnisnak és Sebastiannek is. Well, I suppose. No. Na, itt van Sebastian.
Can I help you? Ah, you're the new 5th year. I'm Sebastian Sallow. Welcome to Slytherin. Thank you. Not everyone has a ministry escort to school. He was a friend of Professor Fig's who merely joined us for the ride. Still, impressive. Dreadful way to go, poor fellow. Glad you and Fig are all right. It was dreadful, certainly, but quite an experience nonetheless. Interesting perspective. How did you and Fig manage to escape? It's all still a bit of a blur, to be honest. Didn't mean to press. You just get yourself settled. We can talk more later. Megkérdezzük tőle, hogy mit olvasott. What book were you reading? A spellbook I picked up. Has a few interesting things, but not exactly what I was looking for. I'm sure you'll find out soon enough. But not every spell you may need can be found in our assigned textbooks. Are you saying some spells aren't taught at Hogwarts? Which ones? Seems I Mit may nem? have met a kindred spirit. Tehát nem minden varázslatot tanítanak a Oxfordba, ugye, a könyvekből. It was good meeting you. Good luck today. Na, szóval akkor ugye ez az, hogy ugye karakterektől is tanulhatunk varázslatot, nem csak varázskönyvből. Ez nagyon, igen, ő nagyon mardekáros. Sebestyén már rögtön felfedte magát. Na, Imelda, vele kell beszélnünk. Kár, hogy ilyen minigame nem került be a játékba. A varázsló sakkozás. I know who you are. You're the new Slytherin, the one who barged in with Professor Fig last night. Interesting tactic on your first day, taking all the attention away from the first years. I'm Imelda, by the way. Shame I wasn't with you in Fig. I could have lured that dragon away. My skills on a broom are legendary. Hoppá, ön nagyon jól bánik a seprűvel. Bárcsak ott lettél volna. Perhaps Professor Fig's friend would have survived if we'd had your help. Precisely. Perhaps one of these days I'll show you a thing or two about flying. I can teach you more than Kagawa ever could. Speaking of which, I'd like to get in some time on my broom before classes. Majd megmutatja, hogy hogyan kell bánni a seprűvel. Nagyon jó. Úgy látom, sokat tudsz a varázslósakról. Are you a keen Wizard chess fan? You knew that boy was going to lose the match. Not really. Much too sedate a pastime for me. Also, it's simply not that challenging. The moves are always so obvious. Why does no one else see it? Gyakran repülsz. Time to fly during school? I make the time. There's nothing like swerving through the spires of the castle and around the Quidditch pitch to clear the mind. Imád repkedni. Na, szuper. Goodbye, Imelda. Nice meeting you. Nagyszerű. Jó, akkor most már csak Omnisnak kell bemutatkozni. I think I heard one. Úristen, hallottak egyet. Doubt mermaids find us that interesting. Ah, based on all the chatter when you entered the common room, I'm guessing you're the new 5th year. I'm Ominous. Ominous Gaunt. Nice to meet you, Ominous. Well, you certainly had a memorable arrival. Ő szerintem vak. Azért tűnhet furának. I'd much rather have arrived on time and without a dragon attack en route. I'm sure. How horrible. I can only imagine. Well, it's good to have you in Slytherin. Do let me know if I can be of any help as you navigate your first days here. Jó, majd... Were you expecting to be sorted into Slytherin? Sejtette, hogy a Mardekárba sorolják? My family on my father's side are direct descendants of Salazar Slytherin, one of the 4 founders of Hogwarts. Wow. Not something I'm especially proud Jól értettem, hogy ő Mardekár leszármazottja? A pure-blood maniac. Unfortunately, most of his descendants do not fall far from that tree. A legtöbb leszármazott nem esett messze a fától. Wow.
Wow. Tehát ő a Gont nevezetű családból származik. Did that student say he thought he heard a mermaid? Yes, but I've never heard of a mermaid showing up outside our common room window. It is fun to play along, though. Been known to keep some first years on the lookout for hours. Sellők vannak az ablakon túl. Thank you, Ominous. Very nice to meet you. Ominous. Pleasure was all mine. Don't be a stranger. Na, tök király. Nincs itt. Professor Weasley's waiting for you just by the stairs. Weasley professzor ránk vár. Mindjárt, csak megnézzük ezt a... Hogy hívják ezt? Milyen teremnek hívják? Ez a Common Room, ez micsoda magyarul? Közös szoba. Wow. Klubhelység, azaz a klubszoba, igen. Na, azt kerestem, nem jutott eszembe. Nem jutott eszembe. Azt akarom megnézni, hogy itt valamivel lehet-e még interaktálni. Ah, na ott van még valami. Társalgó, aha. Jaj, ez a klubhánység, ez ismerős. Hú, de jól néz ki amúgy. Jaj, erre kell menni, úgyhogy mielőtt még tovább mennénk itt, megnézzük. Wow. Wow. Egy kicsit futunk. Aha, itt vannak a háló részek. Gondolom akkor ez a női lesz a másik. Hát akkor nem. Szóval itt vannak a hálótermek. Itt körbe. Tök jó. És tényleg mozognak a képek, a portrék. A gifek, azt mondod? Hoppá! Rögtön toltunk egy kis nasit. Aha. És erre mi van? De jó! Á. Ez a mechanika, hogy oldották meg, hogy valahova nem mehetsz. Ja, az lehet, hogy a női hálóterem. Gondolom ez is az lesz. Ja. De jó. Jól láttam, hogy megmozdult.
Nagyon kíváncsi vagyok, srácok, erre a klubhelységre. Kinek 2 percje van, ide be nem teszi lábát, mondta a lépcső. Olyan, mint hogyha integetnének a szobrok. Ha? Itt jöttünk ki. Jaj, a mardekárosok vagyunk. Még egy ingyen almát is benyomunk. És itt mi van? Na, még egy hálóterem. Meg még egy hálóterem. Na, jól van. Level 3-as. Level 3-asnak kell lenni. Nem lehet csakkozni. Hú, de gyorsak lettünk. Mindjárt elszédülök. Good morning. I trust you're ready for your first day at Hogwarts? I've been dreaming of this day for a long time. Can't believe I'm here. Well, you are here. El se hiszi, hogy itt vagyunk. You only have one first day. Ez a lépcsőzés, ez szörnyű volt, egy kicsit rosszul láttam. Joining us as a fifth year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Ja, fel kell zárkóznunk. OWLs? Hogy is hívják az Owls-t? Hogy hívják magyarul az Owls-t? A vizsgát, nem jut eszembe a vizsga. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. RBF, tényleg. Igen. RBF, a rendes bűbájos fokozat, azaz. Van RBF és ravasz, tényleg. Tényleg. What is it? It is a wizard's field guide. It will help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a fifth year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Ez a könyv segít kimaxolni az, hogy nagyon szuper ötödévesek lehessünk. What do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. Nagy a kísértés. A kísértés, hogy vagy egy gyorsan egy PS5-et, vagy egy Xbox-ot? Itt van Ignácia Whitesmith. Ne! Wow! Ezt meg kell néznem. Ezt meg kell néznem, srácok, hogy ez milyen a többi háznál. Aztán. De jó. És akkor még nem is láttunk mindent Roxwoldból. PS4 Pro megy a játék? Persze, majd hogyha megjelenik rá. Április 4-én.
The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Beenged a többi házba? Nem hiszem. Nem hiszem. Why don't you cast Revelio on that statue and see what details the field guide can provide? Ez egy chest, aminek szeme van. Revelio. Nagyon kíváncsi leszek, srácok, hogy ezt majd hogy lehet kinyitni. Nagyon kíváncsi leszek. Ugye eddig, amivel találkoztunk láda, az első, azt ki tudtuk nyitni simán. Van, ami szintkövetelmény, ez meg olyan láda, ami ránk néz. Tehát mit tudom én, ha mögötte leszünk, vagy ha nem látunk, gondolom, akkor lát minket, akkor ki tudjuk nyitni. Gondolom én. Megpróbáltam bemenni a Hungrabó klub helységébe, és a hordók konkrétan levizeltek. Ó. Na, majd megnézhetjük a többi klubhelység bejáratát egyébként. Na hát hátulról nem. Az helyzet, hogy nem lehet mögé menni. Na, kíváncsi leszek majd erre. Kelpi. Ez egy alakváltó vízi démon. Jó. $80 XP-t kaptunk érte. Na, azt mondja, hogy ott a szintünk. Challenge, igen. Na, itt vannak a challenge-ek. A challenge menü. De jó, és minden mozog. Guide page. Vannak tírek, igen. 1%, igen. Még egyet összeszedünk, és akkor kapunk valami szemüveget. Tehát konkrétan szemüveget fogunk kapni. Ja, de ez a challenge-eknél 1%. Na, hát ezt nézzük csak meg még egyszer. Gear. Ez az. Tehát akkor ezeket külön lehet állítani. Tehát már is állíthatunk magunknak kesztyűt, srácok, csak mondom. És ahogy látom, ez egy sima kesztyű, tehát nem ad semmiféle mágikus tulajdonságot. Szemüveget is lehetne egyébként, de nem állítunk szemüveget. Na, egy süveg. Tessék. Egy ilyen sapkát beállíthatunk. Nem. Holóátnál ravasz kérdésekre kell válaszolni a bejutáshoz, Gryffindornél jelszó van. Nem kell sál. Oda néz. Le lehet venni a köpenyt. Hát nem vesszük le. Kell ez a feelinges köpeny. A hálóruhában varázslók leszünk. Nem, biztos nem. Jó. Oké. Bestiák, quest itemek. Gyűjtemények, challenge-ek, igen.
Hú, hát erre kíváncsi leszek majd. Érdekes ez a térkép így elsőre. Aranshire. Vannak ilyen tüzek is elszórva. Pit Upon Ford. Gondolom ez a bejárható terület egyébként. Nem rossz. Nem rossz. Mit akartunk még nézni? Mindegy. Király. Na, kövessük Weasley professzort. Na, itt vannak ezek a tüzek, amiket a térképen is látunk. Good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around. Flue flame. Akkor ez lesz a fast travel. Igen, ezt néztük. Két fő területe van Roxfortnak. Igen. Bal oldalon a térképnek, igen, ott lesznek a professzorok és a, gondolom az a hárókörlet, és a házak, és a nagy hall. Hogy hívják ezeket a fúflémeket magyarul amúgy? Nem jut eszembe, hogy ezeket a zöld tüzeket hogy hívták. Igen, a szürke az, amit még nem fedeztünk fel, a zöld meg amit már felfedeztünk. Na, a jobb oldalán a térképnek lesz az Astronomy Tower, a könyvtár és az üvegház. Na és Weasley professzor feloldatta nekünk a Central Hall Flue Flame-ét. Ez a hop por. Akkor ez amit most csinálni fogunk, így a hoppanálással közlekedünk. And here we are. Quite the time saver. These stairs lead directly to Central Hall. De jó. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Akkor így lehet gyors utazni. Always something happening here. It's the heart of the hive. Our King's Cross station, so to speak. Na ez az a hely, ami teli van élettel. That should be all for now. A lányok hárókörletébe is lehet fast travel-özni? Micsoda? Sötét varázslatok kivédése óránk lesz? Igen, igen. Igen, igen. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils. Sötét varázslatok kivédése óránk lesz. Dada óra gyakorlatilag. Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our Hecat professzor. Ismerős ez a név. Már mondták a játékban. Charm, bűbáj óra. What will I learn in Charms class? Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes.
all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. Professzor Ronan lesz a bűbájtanárunk. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. Akkor a Hogsmeade az a Roxmort. You require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends. Ja, vajsör. Igen, akkor ez valószínűleg az lesz. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Sokat kell még tanulnunk, hát ez biztos. Agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's a lányok bemehetnek a fiúkot, az ez mekkora csalás már. Ez csalás. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself and now... Nem sokat mondtunk. Nem sokat mondtunk. Professor Fig, your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. They've a rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Szia, Vili! Üdv mindenkinek, srácok! And you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. A sárkány választott minket, nem mi a sárkányt. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today, and remember to use your field guide. It will be invaluable to you, and invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Ja, biztos, hogy szükség volt ezekre a hopp pontokra. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Rosszul hallottad. Remélem, hogy nem mondtam túl sokat. She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. Mire fel a kesztyű, mert ilyen mardekárosok vagyunk, és nem érünk hozzá plebejusokhoz, meg semmihez. Felsőbbrendűek vagyunk a többieknél. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Na. Tehát ez a jel mutatja azt, hogy mi az, ami main quest, ami előrébb visz minket a sztoriba, új feature-öket unlockol, old fel, és ad XP-t. Jutalmunk a Leviosa lesz az egyiknél.
Jó. Lesz küldetés, ami el lesz zárva. Egy képességgel. Kapunk egy olyat, ami az lesz, hogy akció, a másik pedig a Leviosa. Vibájórán az akciót, a Leviosát pedig a sötét varázslatok kivédése órán. Matekárosként is kedves, szimpatikus lesz a karakter, vagy lesz indokolatlan gyilok? Nem tudom, srácok, mert meglátjuk. Majd amilyen döntések elé állunk. Volt-e valami performance drop? Nem tudom. Srácok, ti láttatok ilyesmit? Én eddig azt láttam, hogy jól fut a játék. Ott van bal fölül a kockaszámok, tudjátok azokat nézni. Én nem nagyon láttam, hogy bármiféle problémánk lett volna. Először bűbái tanórára megyünk. Leviosa. This will be incredibly Leviosa. helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. Na, Roxfordba... Roxmorsba lesz majd Ollivander is, és ott lesz ott szerezzük meg a pálcánkat, ott szerezz meg minket majd a pálcánk. Itt mindenkinek, srácok. Hát itt volt egy kis akadozás. Látjátok, megkérdezitek itt a rossz dolgokat. Be is vonzátok. Azt a rohadt. Akkor valószínűleg ezért akadtunk be egy kicsit. Azt a... Wow. Crash volt már? Kösz Konix. Oké, tehát ezeket a hop pontokat csak úgy, ha közel megyünk hozzá, akkor már fel is fedezzük. Cica! Még a szobrok is mozognak. Zordi Benás mi volt? Hát nem tudom, én arra tippelek, hogy valami ilyen szellem lehetett, nem? Jó kérdés. Vagy valamelyik képből jöhetett, nem tudom. Hát valaki ott egy aranylabdát simogat. Egy háromfejű kutyus. Bolyhoska? Vagy hogy is hívták a filmben. Professor Ronan tends to go on a bit. We sometimes have to Hogy remind him hívták? to finish the lesson. Samantha? Meg nem tudom, ki beszélt itt. Ide kell mennünk. Még egy cica.
Szóval ez a bűbáj tanórás osztályterem. Na, mondtam én. Mondtam én, hogy szellemek. Mozgatja a szobrokat. I'm not telling lies, Peeves. It was Albert Boot. No, it wasn't. It was Basil Flack. Ooh, fight! It's a bold attack! Was the Minister a Boot or the Minister a Flack? Stop it, Peeves. You'll get us in trouble. In trouble you will be, but you can't give Peeves a smack. She says it's a Boot and he says it's a Flack. Peeves, enough. You'll get us all detention. Oh. And you're both wrong anyway. It was Hephaestus Gore. It wasn't Boot and it wasn't Flack, but you're all in trouble with Professor Black. Na basszus, ide jött a macska. Na, tehát. Eltűnt a roll. Ha. Hát, mit tudom én? Olyan, mint hogyha lenne egy hát ott van. Na, tehát unikornis, van unikornisunk. 0, 3 és 5. Hát itt csak szörnyek vannak. Ja, látom, és itt vannak az ajtófélfán ezek a szörnyek. Aha. 0, 3 és 5-öt ad ki. Ott meg van egy unikornis. Ott meg az 2 kérdőjel. A 2 kérdőjelet, azt a jobb oldalit kell beállítani. Aha. A 0, 3 és 5. Az meg 12. Szerintem ez a pók lesz. Már ha ott van pók. Nézzük. Ez pedig itt az unikornis. Ha van unikornis. Nincs unikornis. Szívás. Nincs-e több kapcsoló? Nincs. Hát ugye itt 2 kapcsolóval kell megoldani a dolgot. A bal oldali a kérdőjel, a jobb oldali pedig a kérdőjel. A bal oldali kapcsoló adja meg a felsőt, a jobb oldali pedig az alsót. Na hát akkor... Hát akkor ez itt lehet, hogy 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tehát akkor egy olyan... Ez. Ez pedig... Hát, de nincsen unikorn, és az a gond. Az lett volna a tippem. Ez 3. Akkor nem tudok jól számolni. Akkor nem tudom, mi volt itt a megoldás. Rá kell menni az ajtóra, hogy megpróbáld kinyitni. Ha valamit ki akarsz próbálni, nyisd rá az ajtóra. Hát jó, de én megoldani akartam, nem próbálkozni. Tehát szereztünk egy asztalt. Itt nem tudom, hogy mi volt a megoldás, srácok. Jól számoltál volna, ha a számsor 1-jel kezdődik és nem 0-val. Ja, mivel volt 0. Ja. Ó. Értem. Akkor 0-val kezdődött a számsor. Aha. De király. Hát ezt jól kilútoltuk.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Aha. Akkor ott elszámoltam magam. Level 1-es lock. Na jó. Akkor menjünk. De királyak ezek a papírmadarak. Level XDD az mit? Level szint. Hát igen, egyes szint kell ahhoz, hogy tovább tudjunk menni. Köszönöm szépen, hogy azt megmagyaráztad, hogy mit jelent a level. Köszönöm szépen. Sose gondoltam volna. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ő itt nagy. Shall we begin? Na, hát ő lesz a bűbájtan óránk, tanárunk, bűbájtan órán a tanárunk. But I am confident that we will take hold with a passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Ezek a bűbájtanárok olyan pörgősek. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? Ne létszi nem minket. I am afraid it is too late to study now. Ezt most már késő lesz megtanulni. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Idéző bűbáj? Senki nem tudja. Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Accio! Accio. Azt mondtam én is. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Accio. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? So why don't we have our newest student start us off? Wow. Na hát a friss 5 éves kezd. Very simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish your charm at the last possible moment. Now, this is like gobstones. That's it! Happens to the best of us. Ja, értem. Excellent control there.
Very good. Hoppá! Ezek olyanok, mint azok a kvarkok, nem? Ezek a labdák. Igen, mindenféle házból vannak a diákok, igen. Azt néztem én is. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Na nyomod. Oké. There we go. Splendid! Ja, most 3 házat is láttam egyébként az órán. Na gyere! Gyere egy kicsit tovább! Oh, nagyon jó! Mind a 4 házból vannak? Na, azt nem figyeltem. Oké. That is how it's done. That's it. Francba. Francba. Let us make this a bit more interesting, shall we? Francba. Na még nehezítés is van. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. Hát, az az én helyem volt. Settles it all. Ha! Noob. Na majd most én is megszívom hasonlóan. Very good. Let us see this. Okay. Quite impressive. Ne! Ne! Here we go. Az hogy jött tovább, ha neki ment? Nem igazán értem. There we go. Na. Ja. Splendid. Very good, both of you. Well done. Lendület, de hát, hogyha megakadt. Utána még így valahogy rándult egyet az a labda. Gyanús volt nekem. Na, hát ennyit tanultunk a mai bűbájtanórán. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. Pálcájával alázta meg iskolatársait az új mardekáros diák. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. Nem lehet, hogy lehetett tovább húzni a varázslattal a megakadt? Szerintem nem.
Szerintem nem. Bár amúgy ki tudja. Ő nem itt kezdte a tanulmányait. Nacáj. Ugandai. Na tessék. Mekkora az Uganda? Wagadu az ugandai Roxford, a varázsiskola. Nem lehet döntetlenül jobbat elérni? Én elértem. A Csajci 110-et nyomott, én meg 130-at. Előtte meg 130-130 volt. Szóval én most jobb voltam, mint ő. Hogy néz ki ez az Ugaodu? Is Wagadu a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. Igen, bennünk ott vannak a midi-kloriánok, igen. A mágia ugyanolyan az Uagaduba. De hogy az első streamen, akit nézek és nyert is. Köszönöm szépen. Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. Ha igazi mardekáros vagy, akkor lelököd a másik golyóit. Tényleg. Hát tényleg. Tényleg. Amúgy ezt kellett volna csinálni. Ezt kellett volna csinálni. Direkt úgy játszani, hogy neki 0 pontja legyen. Egy igazi mardakáros ezt tette volna. Hát én impostor vagyok. Ez egy impostor stream. You can cast spells without a wand. Tehát, hogy ők úgy tanultak meg Ugadauba varázsolni, hogy pálca nélkül. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. Durva. It's nice to learn about another wizarding school. Az ugandai varázsiskolában nem pálcával varázsoltak. I'm glad to be here at Hogwarts. I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Ja, majd legközelebb találkozunk. If you're so inclined. Well, you'd be using a word clothing to be precise, Sebastian. You know it won't work on humans. Itt a srácok már arról beszélnek, hogy lehet-e használni, tehát a mardekáros haverénk arról beszélgetnek, hogy lehet-e vajon használni. Ő ott mit csinál? Nekem nagyon gyanús ez a vak srác. Lehet-e használni ezt az akciót embereken, illetve hogy ha embereken nem is, ruhákon biztos lehet. Ők már itt le akarnak vetköztetni valakit. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectations. Tájékozódik? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai. Jó, nekem nem esett le, azt hittem, hogy a másik srác kíséri, vagy valami ilyesmi. She's a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Én nem tudom, hogy megy a varázsvilágba ez a vakság. Bám! Tessék, meg is van a level 2. Hello there. You're the new student, aren't you? Igen, én vagyok. Szia. Szia, Samantha. Hello. You wanted to speak to me? Samantha Dale. I've been eager to meet you. You're the student everyone's mindenki been whispering rólunk about. suttog. Hope your first day's going well. You certainly seem to hold your own in charms.
nagyképűek leszünk rögtön, és azt mondjuk, hogy hát ez nem volt kihívás. Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. Neki sokkal nagyobb kihívást jelentettek ezek a feladatok, mint nekünk. Szia, Gonzui. Üdv mindenkinek, srácok. Level 1-es zár, tehát akkor nem a level 1-es szintünkhöz van kötve ez a zár, hanem még a zár kinyitás is szintezve van, úgy néz ki. Na, most már elérhetők melléküldetések. Bár én nem látok melléküldetést, de biztos van. Jó, menjünk amúgy tovább. Alohomora. Megyünk a sötét varázslatok kivédése órára. Üdv mindenkinek. Hali. Hú, itt érződik, hogy van valami. Itt voltak ilyen FPS dropok. Gondolom 2 terület között megyünk át, és akkor ez egy kicsit fájt a gépnek, vagy nem tudom. Na, itt is tudunk majd hoppanálni. Most már tudni fogunk hoppanálni a 2 terület között. Fogunk kapni melléküldét, ha szóba állsz a többiekkel. Akkor lehet, hogy kedvesebbnek kellett volna lenni a Csajszival. Stupefy! Is that all you've got? Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1870-ből van ez a koponya. Now, you may ask yourself how 1878-ból. an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. Jól nézett ki, ahogy nyomta Levioszát. Age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned. Levioso az a Leviosa. Na mehet. Wingardium Levél Rózsa. Levioso. Levioso. Tessék. 20 perc, így van. Now, let's try something a little larger. Levioso és a Wingardium Leviosa 2 külön spell? Azt hittem. Let us begin with a basic cast. Na. Igen. See how the dummy deflected your cast? Deflektálta, igen. Cast Levioso first,
then the basic cast. Jó. Remember, a surprised opponent is a weak opponent, as Master Pruitt so artfully helped you. Well done. Tessék. Nem baj. Well done. Kapta. Very good, but the best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Duelist, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair Wingardium Leviosa sokkal erősebb és nagyobb tárgyakat tud megemelni. and Protego. You may begin. I know. Your first duel. Let's just... Try to anticipate your opponent's next move. Use the basic cast when the opponent's guard is Ja, down. X-et kellett volna nyomni. You're good. Want your opponent assigned to attack or defend yourself. Kapta. Not bad for a beginner. You give as good as you get. Na, sebessént elnáspángoltuk. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Slytherin. Na, tessék. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great Pontot kapott a Mardekár, de ilyen pontrendszer nagyon nincs a játékban. Nincs ilyen házak közti rivalizálás, hogyha jól tudom. Must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Gyakoroljunk, amikor tudunk, mert a sötét varázslók elleni harc teljesen más, mint itt párbajozni az órán. Ezt tanácsolta nekünk. Right. That's enough spectacle for one day. Class is dismissed. You dueled Sebastian. He's strong competition. Well done. Azt mondta, nagyon ügyes voltam, mert Sebastian nagyon erős. I'd hate to face Professor Hecat in a duel. Na, mondjad, Sebastian. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking Siess, about it. It was certainly good practice. Practice? Felt more like I was dueling an expert. Didn't expect a new student to be so deft with a wand. Then again, jó varázsolgatást, Yeahulter. Sose használtunk, tehát hogy az helyzet ez megint nagy, tehát hogy az előbb direkt voltam nagyképű, de most ilyen kis ártatlanul azt mondjuk neki, hogy hát ez volt az első, és én valójában így születtem, a tehetségemmel születtem. In fact, it was. Perhaps I have a knack for it. Be quiet if you like, but I know better. Magic requires intention and talent. You know, Köszi szépen, Tajti. You might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Ez nagyon jól hangzik. Exclusive and unsanctioned. Count me in. Mert a párbajozás. I knew I was right about you. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Igen, ő ilyen kis... Whether it's joining a secret dueling club, nem éppen szabály... or sneaking into the restricted section of the library. Nem éppen szabálykövető srác. Not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned. We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Hoppácska! Ez egy melléküldetés?
Gyanítom, igen. Aha, igen, igen. Na. Nézzük meg ezt a mellékküldetést. Sziasztok, valaki tudja, hogy a Deluxe Edition hány órától lesz elérhető? Éjféltől, PC-seknek meg 6 vagy 7 órától. Na. Na nézzük meg ezt, srácok. Aha, és akkor innen oda el kell sétálnunk. Jó, sétáljunk. Konzolon, hát azzal kezdtem, srácok. Vagy nem mondtam? Akkor mondom, konzolon éjféltől. PC-seknek pedig 6 vagy 7 órától. Nem lehetett hallani, szóljatok nyugodtan, srácok. Hopp, itt volt valami. Level 1 lock. Here I've come from the toilet bowl where she said I could swim, did you praxia mole? As long as for only one time per week, I can plunge the boy's lavatory. Hogy szivatja itt a tanulókat? He tried to stop me, did rancorous carp, sought to trap me, confine me inside of a jar. But he failed, as did his containment charms. So ezt a PV-teszt ismerni kéne amúgy. It was granted my privileges be handsome indeed, or I'd fire up the cannon, and so she agreed. Egyébként. To contract with her, not with him, that if I behaved, I'd have one weekly swim. Whee! I'll get you for this. Hogwarts? Ő Hogwarts. Ó. Oh. Itt van valahol egy hoppont. Glad you could make it. Lucan's just over there. Jó, mindjárt. Revelio. Revelio. Lumos. És hallottátok a Lumosnak a hangját? Mint a filmekben. De jó. Can I help you? Szia, Lukánus. Sebastian told me to see you about a club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed ones. A dueling club of sorts. Meghívás alapú párbaj klub. Lenyűgöztük Sebastiant, azért kerültünk meghívásra. A Hugrabug és Online sztoria mindig háttérbe volt szorulva. Van egyáltalán valami érdekes története? Nem vágom. Nem vágom, srácok, most így hirtelen. I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad duelist either. Kedvesek leszünk. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist. Igen, az illegális párbaj szakkört a másodikos vezeti, igen. The winner is awarded a prize. Interested? Hát persze. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you could duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel most Sebastian lesz a párunk. Care to step into the ring? Persze. Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! Ja. Telefonnál is működik a Lumos, igen, Darth Vader. We'll make you regret signing up.
Jó. Amúgy láttam, hogy volt kérdés, normál nehézségen játszunk. Nice work. Sebastian wasn't wrong about you. There's strong competition ahead, but keep this up and you could be the next school champion. Brilliant. Count me in. I shall. Now, it takes time to organize these duels, but check with me later. I may have something lined up for you. Again, congratulations on Noxról azt nem tudtam, Darth Vader. Well fought. Hope to see you back here again. Challenge unlocked. 3-as szint. Na, királyság. Királyság. Na. Transfiguration classroomba kell menni. Hát, ennek mi lehet a magyar neve? Átváltozástan? Az a helyzet, hogy nem ez kell. Nem ez kell. Ha, tehát oda le kell mennünk. Átváltozást, akkor jól gondoltam. Micsoda az a Bixby egyébként? Jó, ez a hely, ahol most vagyunk. Ez az Astronomist Tower, vagy Asztrológus Tower, vagy mi a fene. Ez ilyen akadozós. Wow. A Samsungnak a Syria Bixby. Igen, Astronomist. Rád gondoltam. Wyvern Fountain. És akkor így lehet berakni varázslatokat. Ott van. Imperio. Crucio. Wow. Avada Kedavra. Heals enemy instantly. Evanesco. Szükség szobája. De menő. Ez pedig a altering spell. Ó, de érdekes, lehet változtatni a tárgyakon. Ennek így nincs neve. A konzsuráló képességnek sincs. Wingardium Leviosa. Aha. Aha. Reparo. De jó lesz majd repárót nyomni. Azt nézzétek. Tehát hidakat javíthatunk meg majd így. Na, ezt már nagyon várom.
A menetrend az most emiatt a játék miatt megváltozott, délután is ezzel fogunk játszani, ígéres. Azt mondja, hogy a Lumos segít nekünk a sötét területeken, illetve old meg feladványokat, amikhez extra fény szükséges. Disillusionment. Na jó, hát ez kell annak a ládának a kinyitásához, srácok. Tudti, hogy ez kell. Hát konkrétan láthatatlanná tudunk válni. Incendio, damage képesség. Bombarda, az ismerős. Expelliarmus. Ez elveszi a vandot meg a fegyvert az ellenségtől. Diffindo. Ezzel meg vágunk rájuk egyet. Ez a vágó képesség, ez olyan, mint ami Pitonnak volt ugye a félvérherceges könyvébe. Neki volt ilyen vágó varázslata, hát ez nyilván nem az, de hogy az hasonlít rá. Az Expelliarmus az a Capitulatus. Confringo. Ó, ez egy ilyen egy csóvát lő ki. És dotol. Flippendo. Megforgatja. Előre és hátra lehet forgatni a tárgyakat és az ellenfeleket. Nintendo. Descendo. Aha, ez nem damage-el, ez lecsapja a földre az ellenfelet. Impact damage-et nyom gyakorlatilag. Depulso. Ezzel meg így ellökjük. És akkor Accio, ezzel meg magunkhoz húzzuk. Át lehet változtatni. Haha. Levioso. Ha itt van a Wingardium Leviosa, ez meg a Levioso. Aha, ez tényleg két különféle varázslat. Glacius. Follow-up attack erősítő. Arresto momentum. Lelassítja az ellenfelet meg az olyektomot. Tök jó. Ezt meg akartam nézni, és itt még amúgy vannak ilyen eszenciális képességek. Ancient Magic Throw. Ancient Magic. Tehát ez ilyen ultimátum gyakorlatilag. Nyomunk egy ultit. Alohomora. Na tessék. Azt nézzétek. Na ezt már várom. Ezt már várom, hogy ilyen zárnyitás legyen. Aztán. Petrificus Totalus. Ez gyakorlatilag a lopakodós támadásunk, amit ugye Nevilen gyakoroltak. Nem? Jó. Király. Oké, még egy hopp pont. Kihalt meg. What about the room, Professor? Dobby. I was thinking the same Nem thing, Dobby. Deke. Perhaps you could help. A házi manó. Oh, excuse, Deke.
De jól nézett ki. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Nothing more, Professor. I see. Semmi több. Nem mondunk Weasley professzornak többet. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Na, még több feladatot kapunk. What? More work? Nem, azt mondjuk, hogy Ronan professzor említette. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier. Na, megyünk Roxmorcba. Supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. Na, Ollivander segít majd, hogy a pálcánk ránk találjon. To be far superior. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman. Ezeket a házi monókat nem nevezik elfnek itt? Nem. Nem, ők nem elfek. Nincsenek elfek ebbe a világba. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. Tárgykraftoláshoz kell a spellcraft. When you begin working with transfiguration magic. Transfiguration. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. Jó, oké. De tudunk potikat is venni majd. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time. Kivel szeretnék lemenni Roxmorcba? Nattyal vagy Sebastiannel? Mehet a Natty, és akkor összejövünk vele. Mehet Sebastiannel. I'd like to go with Sebastian. Glad to hear. Ez most egy fiús buli lesz. And he knows the area. He'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can... Minél hamarabb végzünk a feladattal, annál hamarabb mehetünk a 3 seprűbe vajsört inni. Sauron volt-e? Kösz a spoilert, Gabcsi. Na, azt mondja, hogy menjünk Ronan professzorhoz, hogy meglegyen az első megbízásunk. És azt mondja, hogy az assignmentek olyan cuccok, amik, hogyha megcsinálunk, akkor új képességet kapunk. Repáró. Na, tök jó. Mert a repáró. Cica. Nézd meg, hogy játszik itt a madarakkal, a papírmadarakkal. There you are.
You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come in handy. Azt a cicos simogatást én értelmetlennek találom. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. Mardekárosként majd a krúciót gyakoroljuk a macskákon. I'll start on the task right away, Professor. Na, mit kell csinálni? Azt mondja, hogy micsoda. Szerintem bebagolt a mikrofonom. This is the right area. I wonder where the flying page is. Hát ott van. I reckon Sebastian did not expect such a sound defeat in defense against the dark arts. Got it. Lumos. Levioso. Egyél csigát. Na, szereztünk könyvet, és rájöttünk, hogy mit lehet csinálni ezzel a szoborral. Várjatok, itt is van egy hope pont. A flying page must be around here somewhere. Brilliant. Tetszett, hogy akkor mondta az előbb a flying page-et, amikor már láttuk. I trust the preliminary tasks weren't too much trouble. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Ez egyszerű volt. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now. Mit jelent az enunciation? Remember, your wand is a conduit of your magic. A kiejtés, azt hittem, hogy ez a pronunciation. Az enunciation-t azt nem tudtam, hogy az is ezt jelenti. Bár lehet, hogy az másképp jelentheti ezt. Ez amúgy jól néz ki. Ez a repáró, ez szerintem egy látványos varázslat. That's it. Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Na, egyet megcsináltunk. A kettő. Hoho. Állítólag itt van valahol egy láda. Aha. Na nézzük. Na, tehát ok és valami nem tudom mi az, és akkor be kéne állítanunk, hogy ott van egy olyan, ami
0, 1, 2, tehát ez 13. Megmatekozzuk itt a dolgokat, és akkor 8 kell nekünk. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, tehát a pók. Nem. Bejelentés. Most már összezavartatok. Hát akkor nem az kell nekünk? Na, várjunk. Tehát akkor nem a 8 kell nekünk? 0, 1, 2. Ja, mert hogy van kérdőjel is. Na, várjunk. Tehát akkor a pók az jó lehet. Na, akkor ezt számoljuk csak ki. Tehát valami kérdőjel és 17. Na, várjunk. Tehát van a nagy pókunk. Az 0, 1, 2, 3, 4, 5. Igen, van egy 5-ösünk. Tehát akkor 12. És van egy olyanunk. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tehát az egy 9-es. És volt egy 5-ös. Tehát akkor az úgy 3. Akkor kell egy 3-as, ami 0, 1, 2, 3. Tehát a 3 fejű sárkány. Na, meg kell keresnünk, hogy hol lehet a másik. Lumos. A Lumos nem segít. Reparo. Az se segít. Leviosa. Az se segít. Revelio. Megkeressük, srácok. Off on another adventure, are we? Na. Amúgy elfelejtettem. Ez volt, azt hiszem. Oké. Egy kérdés. Nem kell a Deluxe Edition-t vennem... Mi? Egy kérdés. Nem kell a Deluxe Edition-t vennem, hogy most is tudjam tolni PC-n? Most senki nem tudja tolni PC-n, csak az influencerek, content kreatorok. Újságírók. Mahagóni újtalan kesztyű. Újatlan. Wow! Na, királyság. Szóval azt mondták, hogy ide kell jönni, ha jól értettem. Azt hiszem Ronan professzor erről beszélt. Amúgy is kijátszik PC-n. 250 000 pontot szeretnénk Gapsi Time módjára. 500 000 visszatéó. Na hát mehet a macskára egy ilyen. Egy ilyen. Nem lehet a macskára varázsolni. Béna játék. Na, menjünk tovább, srácok. Hát én már nagyon szeretnék ajtókat nyitogatni. Revelio.
Revelió. Reveláció. Egy lakat, még egy lakat. Na, az ott valami jó. Forgot to read the chapter for potions today. Potions to remind myself to do my homework. Accio. Reparo. Aha. Hát én megnyomkodtam azért ezt a... I certainly make sure I stay abreast of my Revelio. Teachers don't like it. Dolgot. Especially Weasley. My sister read my diary. Oh. Ott egy láda. Ott pedig egy szobor. Még egy zár. Persze level 1 zár. Revelációk. Ez a jóslástan. Tuti. Revelio. Itt HP-t kapunk. Wow. Hát level 1-es zár, egy újabb level 1-es zár. Mizo Adria második. Na. Hát, hogy oda még a Wingardiumot is meg kell tanulni. Aha. Igen, igen, hát az onnan hiányzik. Tudja, hogy valami zár lesz. Revelio. Reveláció. Szia, Miss Clicker. Wow. Egy levelet találtunk. Wow! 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 Na, mit puzzle-oztak, André? Hát ez mennyire király volt már ez a bőfögős béka. Egy új köpeny. Na. Villancsunk. Villancsunk valamit. Na, hát tessék. Egy legendás köpeny. Egy legendás köpeny. Ad az offense statra. És még upgrade-elni is lehet. Oké, még egy legendás. Hát ez is 2 ad az offense-ra. És ez is legendás. Ja, hát nem is látjátok, tessék. Azt nézd. Azt nézd. Super B, ez rare cucc. 11 az offense-ra. Ez az újatlan kesztyű.
Hát azt nagyon jól nézünk ki, ugye? Ja. De már nem tudok mit csinálni. Ott volt egy felkiáltójel, biztos. Úgy fog kinézni, mint egy lelenc. Na. Hoppá. Aha. Ja, látom. Na, akkor kettő izé hiányzik. Kettő hiányzik. Oké, hát akkor oda nem lehet felmenni. Na. Az a helyzet, hogy én nem láttam máshol harangot. Jó. Nem, ahhoz majd kell egy új képesség, hogy itt a harangokat tudjuk mozgatni szerintem. Ez is itt valószínűleg fontos lesz nekünk. Ez az első ilyen tárgy, amit látunk. Level 1 1000. Szia, Miss Daisy, van-e mimiklád? Nem tudom. Ha a mimik az, ami ilyen szemes, akkor az van. Na, bejelölöm, hogy hova menjünk. Ősi mágia. Újabb képességet fogunk kapni. Well, fancy meeting you here. Szevasz, Sebastian. Hello, Sebastian. Ah, my new charge. I'm told you're in dire need of supplies, and I'm to accompany you into Hogsmeade for Ja, hogy a mumósos láda. Ja. It is. I haven't left the castle since I arrived. Well, I shall endeavor to be the very best of guides then. Hogsmeade's a charming little place. Self-contained too. Na, most fogunk Roxmortsba menni. Everything that you need. Shall we? Irány Roxmorts. Gyönyörűen nézünk ki. I was glad Professor Weasley asked me to join you today. As am I. Thank you, by the way. Of course. You're the only one who's ever bested me in a duel. The way I Csak én vertem még el eddig Sebastiant, senki más. Speaking of Weasley, she seems to have taken quite a shine to you. Has she? That's nice to hear. I'm still surprised. Weasley professzor me with anything, given my detention record. jókat mondott rólunk. Tetszik ez az automata lebegők, locsoló kanda.
Angliai madarak vannak rajta, de olyan az egész, mint a vízfesték ellen lefestve. Ó, tök jó. Tök jó. Jól hangzik. Jól néznek ki ezek a vatkanok amúgy. Speaking of detention, this trip to Hogsmeade might have saved me from one. Glad I could be of service. Madam Scribner, the librarian, was on the hunt for me, as is often the case. A könyvtáros vadásza Sebestyént. And I was able to convince old Scribner that I had somewhere to be. So how did you manage to get on the librarian's bad side? Well, I suspect it's a matter of differing opinions. She thinks I shouldn't be allowed in the restricted section, and Ó, a tiltott szekciónál volt. A tiltott részlegnél volt Sebestyén. This is an excellent spot to gather lacewing flies. They're pretty to look at. If you stew them long enough, they make a powerful potion ingredient. Azt hittem. Azt mondta nekünk, se... Édes Istenem. Jaj, sosem vonzott a Harry Potter játék. Mármint ugye a film és a könyv is, nem tudod, hogy érdekelne a játék? Nem tudom. Én nagyon szerettem annó ezt a világot. Bár a rajongásom kimerült abba, hogy az elátkozott gyermeket olvastam utoljára. A könyveket pedig 10 éve. A tiltott rengeteg. See for yourself. Quite a sight, isn't it? You certainly don't see that every day. Szia, Vert, igen. Ja, azt akarok majd ide, vissza akarok menni ide a párbajklubba, csak az a helyzet, hogy most így nincs ott semmi, ahogy én láttam. Csak ezzel tudunk foglalkozni. Se assignment, se relationship, se site, tudsz. Jelenleg csak ez van. Requirements a repáró, és megkapjuk az Ancient Magic Throat és az Ancient Magic-et. De most meg is nézem a beállításokat. To the left is the Forbidden Forest. Out of bounds to all students. Oh. Balra lesz a tiltott rengeteg. Precisely. They think it's too dangerous. I think they need to have more confidence in our defensive abilities. Ah, you can see Hogsmeade just past those ruins up ahead. Have you had much of a chance to explore the castle? A little. It's positively enormous. It is that. Ezek a gombák ugrálnak. Barely scratched the surface. Loads to see, places to discover. Oh? Any you'd like to share with the class? I can't go around telling you all my secrets now, can I? Levioso haven't told me how you became Accio. Reparo. Oké. Hát most még így először szaladnunk kell. Most még először így szaladnunk kell, aztán majd tudunk a hopp pontok között hoppanálni. De jól néz ki Roxford.
Mennyibe kerül ezt itt kifűteni? Milliárdok, Gabcsi, milliárdok. I've always thought Thestrals pulling a carriage a bit grim. Though I suppose most people don't actually see them at all. Mi látjuk. But you can see them. Unfortunately. But you've seen quite a bit yourself firsthand too. Ő is látja a tesztrálókat egyébként. Hopefully the rest of your year isn't as eventful. Ja, egy jó kis fantasy világ tárul most elénk. Nagyon jól bánsz azzal a bottal. Olyan jól néz ki, hogy szívesen sétálgatnénk ott. És tervezel sétálgatni itt, Pedro? Na, ide jelöl valami kis állatot, srácok. Ne, ott van valami kis állat. Puffskein. Tehát itt van egy puffskein. Gyere csak ide. Tehát, hogyha nem lehet oda menni, akkor ide húzzuk. Gyere csak vissza. Nem. Basszus. Na mindegy. Aranyosnak tűnnek. De nem tudunk oda menni hozzájuk. Most még. Na, Mr. Moon a gondnok. Bár hogy hol van Mr. Moon, azt nem vágom. De van... Ő lehet az? Hello, Mr. Moon. Na, ő a gondnok. Gladwin Moon a gondnok. Akkor olyan, mint... hogy is hívják? Rich? Demi guys, ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where it's safe. Good luck to both of you. Hogy is hívják? I don't know what he's putting in his pumpkin juice, and he's obviously had too much of it. Ő az, aki benne volt a trónok harcában. Mint sok gyerek csináló. Nem jut eszembe a neve. Most rá kell keressek, ha csak nem írjátok le hamarabb. Az a mogorva csávó. Fritsch, igen. Argus Fritsch. Fritsch úr, így van. Akkor ez ő, mert hogy ő gondnok. Akkor ő az, nem? Mármint, hogy nem ő az, hanem hogy ő is olyan volt. Mr. Moon is quite the character. My sister Anne thinks he's lovely, but I'd say he could improve a bit as a caretaker. Oh, is your sister in Slytherin too? She is, or rather, she was. She's not well at the moment, but she'll be better soon and... Na, van Sebestyénnek lánytesója, aki szintén mardekáros, de most nincs jól, és jelenleg nincs Roxfordban. Átalakult a muzsikánk. Még egy cica. Honestly, if one could bottle the magic of this place. I don't know if it's the shops or the people. Hát nem tudom, hogy a gondnokoknál például elvárás, hogy varástalanok legyenek. Carried Vans. Aha, tehát itt az üstbolt. Már 4-esek vagyunk, csak mondom. Én már is felejtettem, hogy a varástalan mágus származékot, vagy leszármazottat Quiblinek hívják.
dittany seeds, some spellcrafts, and some potion recipes. Perfect. Can't wait to see what you do with the new wand. Kíváncsi arra, hogy mire leszünk képesek az új pálcánkkal. I just have to pop into a shop to find something for my sister. Keres valamit a tesójának. Remember, have fun. It's Hogsmeade. Szórakozzunk, érezzük jól magunkat itt Roxmorsban. Jó. Na hát, ami nekünk kell, az Ollivanders, meg Potion Shop, és Scroll, tehát a könyvesbolt. Na hát akkor először, ja, és akkor ahogy látom, még el kell mennünk. The Magic Nip, ez nem tudom mi lesz. Na. Vannak questek, amik ilyen nyitott questek, és nem fogja mutatni nekünk az utat, hanem találjunk mi oda. Hát szerintem Ollivandernek nem csak az abszolútas boltja van. Ha tippelnem kéne. Már megint jött valaki, nem örül. Én úgy hallom. Revelio. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Én a bodzapálcát szeretném kérni, és akkor már vége is lehet a játéknak. For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new 5th year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect one, shall we? No. Tehát ő a füle mögött tartja a pálcát. Yes. Powerful core. 10,5 incses. Miss Clicker, köszi a 3 hónapot. Szerintem mindenkit nem tudsz a más világra küldeni. How odd. Once more, come on, really swish it. Szerintem ez a pálca nem minket választ. Well, this isn't a good match at all, is it? Hát akkor nézd meg, Zsakál, nem tudom, mi nem csináltunk még ilyet, úgyhogy erre a kérdésre, hogyha van is válasz, akkor nem minden fogod megtudni. Köszi, Miszkikkel, hogy a Prime-odat te is rám használtad el. És köszi szépen, Tajti, a 100-as neked. Ez nagyon csúnyán néz ki. Hát ez olyan, mint hogyha egy répa lenne. Nem kell répapálca. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? Köszi a pergetés, srácok. There you are. Yes. Hát ez olyan dobozban van, mint az első. Here. Take it. Aha, és akkor ez az, amit összerakott nekem a weboldalon, mert hogy csak végignyomkodtam, de mindjárt csinálunk valamit. Tehát ha még nem tudtok játszani a játékkal, akkor meg tudjátok csinálni a weboldalon magatoknak, hogy milyen patrónusotok legyen, milyen házba sorolódjatok be, illetve hogy milyen pálcátok legyen.
A bodzapálca az ilyet, a répapálca nem. Ezeket már nem is lehet forgatni. Ott van. Hasonló. Nekem amúgy ez nem tetszik. Hát... Én nem tudom. Ezek közül ez tűnik a legjobbnak. How intriguing. Fa típus. Wood type. How intriguing. Van még több is? Én ennyit látok. Curious indeed. Blackthorn lesz. És oda néz. 14,5 incses, hüvelykes. Na legyen 12, azt legalább megtanuljuk. Mennyire legyen a hajlékony? Hát én nagyon keménynek szeretném. Na ez kemény lesz. Nem lesz hajlékony. Na és akkor a magja. Unikornis haj. Főnixtól. Na. Sárkány szívhúr. Sárkány szívhúr, erőteljes mágia, unikornis haj, konzisztens mágia. A Főnixtól pedig nagy távolságú mágia. Nem tudom, milyen kérdőjel. Lacsi, nem értem. Nem tudom, ez a... Nem igazán érthetően fogalmazol itt a chaten. Én úgy gondolom. Na, sárkány szívhúr. Na, szerintem meg vagyunk, srácok. Ez lesz a miénk. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Már meg is találtuk. Mármint, hogy meg is talált minket a pálcánk. Now, how did that feel? Good. Different. I sensed a sort of surge of some kind. A match. Your connection seemed particularly powerful. The right wand. Szuper like volt a pálcánk. Just as you learned from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Csak egyre erősebb lesz a kötelék. Your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Na. Ez a toll az előbb egy kicsit veszélyes volt. Na. Visit Tomes and Scrolls. Na várjatok, bejelölöm a térképen. A Tomes and Scrolls az itt volt mellettünk. Jaja. Hopp, ő itt nagyon furán sétálgatott, gyanús. Revelációk mehetnek. Oké, ide jöttünk.
veszünk könyveket, gondolom én. Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here. Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, seeing it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Let's look at what we have, shall we? Azt mondja, hogy potting table, ugye azt mondta, hogy az kell nekünk. És a small potion station. If you're interested, feel free to take a look around at the rest of my inventory. Hát az a helyzet, hogy ilyenekre nincs pénzünk. Beast Toybox. Beast Feeder. Hopping Pot Spellcraft. Material Refiner. Még nagyobb potting table, még másabb potting table. Medium Potion Station. Hát igen, ilyenekre nincs pénz. Geart lehet eladni, hát olyat biztos nem csinálunk. Jó. Na. Oké. Bővült a kollekció. Na és akkor megyünk tovább a Potion Bolthoz. Például. Spint Witches Sporting Needs. Nézzük meg amúgy ezt táját. Nézzük meg Roxmorcot, hogy milyen. Hát, ide nem lehet menni. Játéknak amúgy van-e valami köze a filmekhez, könyvekhez? Hát ugye ugyanaz a világ, ugye, meg ez korábban játszódik. Szóval ismerős karakterek tűnhetnek fel, mármint hogy nevek karakterekként. Ennyi. Ott van a 3 seprű. Zonkó bazárboltja, nem is tudom, hogy ezt már hogy hívták. Oda tudunk menni? Nem emlékszem már, hogy ezt hogy hívták. A csoda bazárja, azaz. Az igen, nagyon megy itt a munka. Zenés balónok. És itt mi lesz? Értem.
Aha. Béka szappan. Feljebb megyünk, megnézzük, hogy fönt mi van. Tempest in a Battle. Szia, Blade. Elefánt a biciklin. Ne nyomd meg! Csak megnyomtuk azért. Ott van az a lény, nem jut eszembe, hogy hívják, aki a legendás állatokban benne van. Hogy tetszik a játék? Nagyon zsírbléd. Nem jut eszembe, hogy hívják azt a kis állatot. Can of a Mystery. Fürkész? Lehet, hogy úgy hívják. Psyduck. Na jól van, amúgy ez menő volt. Ez a csoda bazár. A 3 seprű. Hova? 3 seprű, aha. Az a tér. Dashbolt. Honeydukes. Konfetti. Na. Megnézzük, mivel a 3 seprű van a legközelebb, azt nézzük meg. Wow. Itt van a Vajsör hordó. House Elves, tehát a házi manó a House Elves. Ja, hát akkor végül is elfnek hívják a manókat. Revelio. Én ott látok valami lootot fönt. Hangulatos hely. A companionod elftárs lesz, igen. Wingweld Potion, ugye ilyet kaptunk. Ez ilyen healing potion. Ja, hogy az alap az kint van. Még feljebb lehet menni. Nem. Istenem, ez nagyon durva volt. Ez nagyon durva volt, Konix. Reméljük nem lesz elf elejtve. Szívesen leugrottam volna, de nem lehet.
Itt is lehet nasizni. Micsoda seprűk vannak itt. Mindenkinek a nasiából nyúlunk egy kicsit. Ja, nagyon kéne, hogy megtanuljunk alohomórázni. Jó, amúgy lehet, hogy céltudatosan, akkor menjünk céltudatosan, mert nagyon zavar, hogy egy csomó mindent még nem tudunk kinyitni. Na, potion volt. És a másik irányba megyünk, hogy meglegyen a fast travel pont. Itt is rendet fogunk rakni, így van. Jó, ezt se tudjuk még most kinyitni. Time auto! Oda, ezt én csináltam, láttátok? Tün, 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 tün. Jé, Pippin potion boltja. Ho-ho! Rögtön kilútoljuk. Na! Srácok! Remélem, hogy ez valami legendary cucc. Ó, értem. Na, hát a defense-ünk is most már megnőtt, és most már tényleg nagyon csúnya a felszerelésünk. És ez is ad a defense-re hetet még hozzá, úgyhogy ne haragudjatok, de a statok nagyon fontosak. Ohó, na tessék, lehet markolatot tenni rá. Lehet markolatot tenni a pálcára. Hoppácska. Flying Mount, illetve seprű is lesz majd. Később. Na. És van még egy offenzes, még egy jobb kesztyünk, ez barna. Igen, most úgy nézünk ki, mintha egy Weasley kölyök lennék, így van, amúgy konkrétan igen. Tehát, hogy így gyakorlatilag minden is van rajtunk. Perry Pippin. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Azt mondtam nektek, hogy nem akarok nevetséges nevet a játékba, de a karakterünk nevetségesen öltözködik. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art, potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. Persze, felfedezzük majd, hogy melyik poti mit csinál. That it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses. And
I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we? What can I do for you today? Na, veszünk tőle recepteket. Edurus Potion. Ez ilyen védő poti. És ez meg Healing poti. Van Focus Potion, Thunder Brew, Invisibility Potion, Maxima Potion, és a hozzávalókat is lehet venni. Pók köröm. Jól van. És nála is lehet eladni. Revelio. 1753 óta van Pippin's Potion, Ollivander pedig 375 óta, azt hiszem. Ollivanderék nagyon régóta vannak. Na. Jó. És van még egy hely, ahova el kell mennünk. Ez a The Magic Neep. Magok. Vannak nem begyűjtött jutalmak a challenge menün, azt hiszem, azt olvastam. Így van. Tehát egy szemüveget. Zonko's Chief Prankster Spectacles. Prankster sapka. És Prankster coat lesz majd ezután. Illetve Roxfold Regalius Spectacles, meg egy kesztyű, meg még lesz valami challenge. Ó! Top of the class scarf. Legendary kesztyű. Gear appearance. Ó, legendary kép, de jól néz ki. 4 main story questet meg kell csinálni, és egy nagyon menő köpenyünk lesz. Side questek. De jó. Well, hello there. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new Jöttünk a fifth year. magvakért. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a fifth year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things Ne as they rúgjatok come. be. Nehéz komolyan venni ezeket a beszélgetéseket, amikor a karakteremre nézek. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. Dittany seed. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Jó. Még hozzávalót is tudunk venni. Mi csak a kötelezőket fogdostuk most meg. Szia, Stélom! Legszívesebben kikapcsolnád ezeket a ruhákat? Hát azt elhiszem. Na. Most elszaladunk Sebestyénhez.
nagyon kéne az az alohomóra. Alohomóra? Emlékeim szerint itt van egy repkedő lap. Ott van. Revelio. Aha, ott is van. Revelio. Á, nagyon jó. Nagyon jó Tarzan. Nagyon tetszik. Oda néz. Na ez a tér. Na. Szia, parfüm kollektor. Excellent. Did you get what you needed for your sister? Megvan minden, ami a nővérednek kell? So I suppose Persze. the world is our oyster now. Let's see what else we can get up to. Na, milyen billentyűzeted egered megpercetetlen? Az ilyen. Troll! Ezek is. Ez is most ilyen izé. A bombárda. Kapott egy bombárdat. Ez is ilyen izé. Gonosz trollnak tűnik. Na tessék, még egy. Tehát ezt dodge-olni kell mindenféleképp. Are we weakening him at all? Keep at it. We'll wear him down eventually. Ezt lehetett volna. Hozzá lehet vágni dolgokat. He's faltering. A few more Dagger do the job. Na, csekkolom mindjárt az ilyen. Ultimátum. Goodness! A second troll. Did you two take on a fully grown troll? Bizony. I suppose so. It's all a bit of a blur. Ketten győztük le ezt a nagy trollt. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you again. De jó. Na mehet akkor a repáró. Oda se néztünk, úgy csináltam. Hát ez nagyon jó. Hát ez...
Srácok, ez nagyon jó. Ez nagyon jó. Gladrags Wizardware 1750 óta van. Hoppácska. Lucky they didn't do more damage. Revelio. Hát csak nyomunk egy ilyen repárót, az minden helyre áll. Ennyire király már, nem? Na, találtunk egy sálat. For Officer Singer to worry about. Revelio. Olyan fura volt a hang. Ez a javítós hang, olyan furi volt. Hoppá. Revelio. Revelio. Oké, még egy fast travel pont. Revelio. Na, beszélnünk kell a boltossal. Oké, ugye akinek a boltján átjöttünk. Na. Még amúgy lenne itt 7 jegyzet, ahogy láttam. Mr. Hill was just singing your praises. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. Életmentő védelmei vannak. I suspect this won't be your A last ruhák. dangerous encounter. I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Nem, köszönöm, túlságosan nagy lelkű, nem fogadhatjuk el. Nonsense! I insist. Now, let's try this on for size, shall we? Jandaron. Ready for your perusal today. Take your time. Na hát, konkrétan választhatunk egyet? Wow! Ja, hát az én legendásomhoz képest ez valami gagyi. De ha ingyen van, adjad. Na tessék. Na tessék! Jó, hát nem csak ez van nála. Ott van a defenzünk és az offenzünk jobb felül, és akkor ha kiválasztom, igen. Select, Cloak and Robes Gear Slot, és akkor equipeljem. Tehát én már equipeltem. Ja, azt mondja, választhatunk egyet, de csak, mármint, hogy választhatunk egyet, de csak egyet lehet. Aha. Az már komoly. Na ez. Ezt meg kell szerezni. Hát ez biztos, nem? Na ez amúgy jöhet. Jaj, srácok. Ez amúgy jól néz ki, tehát hogy ilyet még akár vennék is. I'd say we've earned a butterbeer or two, wouldn't you? Might help me forget that I was almost pulverized by a troll. I'd say that I agree with you. Perfect. The 3 broomsticks is just this way.
Na, megyünk a 3 seprűbe, csak előtte megnézem, hogy most akkor lecserélte a ruhámat, a menő ruhámat. Nem cseréltük le, jól van. Hát nagyon jó a game. Should you be inclined, Revelio is welcome to peruse my shop at your... Manöken. Legalább amit a csávó adott, az olyan cucc, amit így szívesen felvennék. Nem bénán kinéző tárgy. Azt mondták a srácok, hogy van transzmog. Egy gyanús alak elment balra. You said Ott van a Ranrock. when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your Victor distraction. Rockwood. Who's this child? What are you not telling me? Nem tudom, nem tudom, Andaron. That if you cannot get to the child, then Még you nem have tartunk no ott. value to me. Let's go. Szia, elsebent. Did they see us? Reméljük, hogy most nem megy el a neten. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the 3 broomsticks. A Daily Prophetnek mi is a neve? Valami hírverő? Vagy nem tudom, hogy hívják? Hogy hívják magyarul? It's a treat to see you, Lord Gok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Sirona. You be well. Micsoda mély hangja. Reggeli proféta, tényleg. A hírverő az más, az a piros levél, ami kiabál. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Ő állja a bajsört. I shall be looking in on the other Az a top rivalló, and tényleg. shortly. Tényleg. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one. Single-handedly took down a troll. Is that right? Akkor a hírverő is újság. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. That's never happened before. Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... Ott van, Rockwood. How timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Sirona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. Csak a furán kinéző srácért jöttek, akinek nagyon furán áll a köpenye. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Come, Theophilus. The 3 broomsticks isn't what it used to be. Let's take our galleons elsewhere. Can't drink butterbeer forever. Seems you've made an unfortunate enemy. Ja, nagyon furja a hangja a csajnak. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls? Ranrock and Rookwood? What are you not telling me? I promised to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. And on that note, I think we should head back to the castle. Szegény Sebastian nagyon megijedt most.
I'm certainly glad Sirona was there. Told you she was one of the good ones. I can see that. She didn't seem at all intimidated by Rookwood and Harlow. I think you'll need to tell me why Victor Rookwood has you in his sights. But we can talk later. For the moment, we should return to the castle. Professor Weasley's certain to hear about the troll attack soon if she hasn't already. Don't want to risk another detention. Weasley professzor nem fog örülni, hogy már megint bajba kerültünk. Azt mondja, hogy vissza kell térnünk a háló körletünkbe. Át kell mennünk oda. És akkor oda megyünk. Ja. Jaj. Na, azt nem tudom, hogy a PS tulajdonoknak itt most már elérhető volt az exkluzív quest. Vagy az majd csak később lesz nekik. Majdnem 7-es lettem. Most nem tudom eldönteni amúgy, hogy aludt már a karakterünk. Amúgy valószínűleg aludt. És akkor most már ez egy új nap. Ja. Bagoly posta. Na. Valamit felfedezett Tick professzor. Come and see me. I've discovered something in the locket we found at Gringotts. Mi a különbség a sima és a deluxe között? A deluxe 3 nappal korábban játszhat, kap Testral Mountot, kap kap egy set ruhát, meg hozzátartozó sapkát, illetve egy külön arénát. A sötét varázslatos arénát, vagy valami ilyesmi. House chest. Igen, megtaláltam a Steam Store-ba, de azért köszi. Hát de nem azt mondtad, hogy ez a kérdésem? Hát valamit félreértettem akkor. Na. Rossz. Most akkor ugyanoda teleportáltam, ahol az előbb is voltam. Ja, ugyanoda teleportál. Ja, mert hogy... Oké. Azt hittem, hogy lehet fast travel-özni. Rosszul értettem volna. Valamit elnéztem valószínűleg, srácok. De most már akkor futunk. Megmutatom mindenkinek, hogy milyen klassz ruházatom van, legalább. Revelio. Wow! És rossz fele jöttünk. Revelio. Jól láttam. Találtunk egy markolatot. Hoppácska. Professor Phineas Nigellus Black. Ő volt az, aki nagyon morcos volt az elején.
Ja, igen. Tehát, hogy azt mondja Black professzor, aki az igazgatónak tűnik nekem, hogy professzor Fignek kell mentorálnia, segítenie az útját nekünk. De jól néz ki. Jól néz ki ez a terem. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark Akkor jól láttam, hogy ilyen sötét fénylés volt rajta, vagy ahogy hívják. And why send trolls to? They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade with Rookwood. The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Lehet ezt egyébként úgy játszani, hogy ha nézitek, ugye már máshogy döntötök. Másként cselekedtek. Amúgy igen, nagyon szép részletes a játékesebet. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts a Gringotti koboldok nem követői Ranrocknak. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It leads to the library. A restricted section, to be precise. A tiltott területre. Bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you. Tehát a könyvtárba kell mennünk, és ott van valami tiltott terület. Oda vezet minket ez a térkép. But if our experience at Gringotts, let alone what happened to Miriam, taught me anything, it's that the path we're on is terribly dangerous. I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. Mielőtt tovább mennénk, Hecat professzorral kell gyakorolnunk. Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for bármire fel kell készülnünk. Once you've honed your defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Revelio. Levioso. Reparo. Nem? Lumos. Az ott fénylik nagyon. Hát akkor nem tudom. Revelio. I don't think I can do this now. Best to come back. Majd később. Ja, ott írta is bal fölül írta, pont akartam, hogy vannak küldetések, amikben még nem tudunk belekezdeni. De Disillusionment, ez amúgy nagyon tetszik, ahhoz a level 3-as kell, és ahhoz még kell a Fire Making Charm. Na az a Disillusionment az nagyon jó lesz, mert akkor a ládákat is ki tudjuk nyitni. Alohomorázni is nagyon szeretnék, már végre. Na ez kell nekünk, Incendio. Na ez lesz szerintem a Fire Making Charm. Na ez város, ez nagyon város. De mielőtt még ebbe belekezdenénk, srácok,
Legyen ennyi, mostanra elég. Muszáj, hogy elmenjek ebédelni így 4 óra game után. Te jó ég! Hát a játékidőről annyit lehet tudni, Gabcsi, hogy 35 óra nagyjából végigjátszani a főszálat, csak hogyha a fő szállal foglalkozol, és nagyjából 70 óra kimaxolni. Ennyit lehetett tudni így a sajtósoktól, én úgy tudom. Ez a játék valami elképesztő. Nem mondom azt, hogy ez egy rendkívül kiemelkedő játék per pill, de ha valamiben jó, akkor az, hogy nagyon jól megteremtették azt a hangulatot, amit egyébként a Harry Potter filmek is, a könyvek is nekem nagyon-nagyon adja. Hát a gameplayből annyira sokat nem láttunk azon kívül, hogy a tutoriál az így zseniális volt, a prológus része az így 10/10-es. Nagyon nehéz szerintem jó prológus csinálni a játékokba. Amúgy, mint látjátok, megy le a nap. Nagyon nehéz szerintem jó prológus csinálni a játékokba. Forspoken. És ez, ami itt volt ebbe a gamebe, ez zseniális volt. Kíváncsi vagyok, hogy milyen lesz majd a kombat a későbbiekben. Nagyon várom, hogy az arénánkat is például megnézhessük, hogy milyenek. Úgyhogy nekem ez nagyon adta, és nagyon szépen köszönöm a lehetőséget a hazai forgalmazónak, hogy még így a megjelenés előtt meg tudtam nektek mutatni ezt a PC-s verziót. Fú. Nyomjuk tovább hamarosan. Jaj. Nyomunk egy szévet, már azt elfelejtettem. Save complete. És kilépünk. Ja, úgyhogy elugrok gyorsan ebédelni, de sietek vissza, és hamarosan folytatjuk egy fél órán belül. Ez a terv. Ez a terv, srácok. Úgyhogy BRB addig is ebédeljetek ti is, hogyha még nem tettétek volna. És nagyon szépen köszönöm a figyelmet. Meg a támogatást. Természetesen. Kaptok egy kis Witcher zenét.
Na re! Sziasztok, sziasztok! Mindjárt folytatjuk, srácok, a Harry Potteres mókát. Kész van a puzzle? Hoppácska! Na, majd megnézem. Majd megnézem. Majd megnézem mindjárt. Mármint, ha nem is most, este. Nem, amúgy most nézem meg. Csak kell nekem még itt egy-két dolog, és már is folytatjuk. Na nézzük. Azt mondja, hogy kell nekünk egy ilyen. Na hát, ez egy YouTube link lett. Basszus. Percek kérdése és folytatjuk. Azt mondja, hogy én csináltam. Hova raktátok be, vadafak? Közben addig elindítom a gémet. Na jól van, akkor játszunk. Ja, beraktad? Na nézem addig. De jó. Ez tényleg jól néz ki, Adri. Ó, és ez egy 500 darabos, aha. Tök jó. Tök jó, tök jó. Menő lett. Na hát fél óra után újra itt, srácok. Folytassuk a kalandokat. Így, hogy már túl vagyunk a prológuson. Megismertük egy kicsit Roxfortot és Roxmorcot is. És most a könyvtár tiltott részlegébe kell elmennünk. Itt tartunk jelenleg a játékban. Igen, Yeahunter kalandjait szeretném folytatni. 3 órás progress van a mentésünkben, amiben majdnem 4. Na. És lesz egy ilyen küldünk, egy ilyen assignmentünk, Hecate professzor assignmentje, ahol megtanuljuk az Incendiót. Képzeljétek, azt hallottam,
hogy a játék felénél már főben járó átkokat is nyomhatunk. Nem tudom, hogy hova lenne érdemes menni. Oda le, mondjuk az jó lehet? Aha, szerintem az jó lesz. Igen, igen, igen. Itt mindenkinek, srácok. Nyomunk egy ilyen rebeliót. Igen, észrevehetitek, srácok, hogy nem az a klasszikus varázsló kinézetünk van. Ez azért van, mert ezek a ruhák adják jelenleg a legjobb statot. Mielőtt oda mennék egyébként Hackett professzorhoz. Ezt muszáj begyűjteni. Hebridine Black Skeleton. Ugye erről beszélt, amikor a sötét varázslatok kivédése órán voltunk itt. Hogy tetszik amúgy nektek eddig a játék, srácok? I'm here about the new spell you wanted to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, A tűzcsináló. the fire-making spell. Handy for lighting Mi leszünk a tűzcsinálók? burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us Pókhálókat harm. tudunk elégetni vele. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, Jobban tetszik, mint vártátok? Amúgy ezzel pont én is így vagyok. You know where to find me once you've finished. Jó, meg szép, de én egy MMO-t vagy legalább múlt akartál. Hát akkor az nem ez a játék, az a helyzet. Az nem ez a játék. Szerintem nem is volt ilyennek hirdetve. Túlságosan is tetszik. Amikor késésbe vagy az iskolából, és gyorsabban felkapsz valamit. Hát ez pont ilyen, Sticky. Ez pont ilyen. Ilyen minden is van. Még a szőnyeget is a hátunkra vettük. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. Úgy néz ki, hogy párbajoznunk kell, méghozzá Hackett professzor kérésére. Durva, mi? Már is oda megyünk. What? Kinyomtam a küldit? Na várjunk. Quest? Igen, igen. Ez a küldünk. Tehát nem titkos többé ez a kihívás. Átvertek minket, srácok. Déli szárny, és akkor oda megyünk. Na, örülök egyébként, srácok, hogy tetszik. Kíváncsi vagyok, hogy még mit tartogat a game. Ja, bekapcsolom nektek a kocka számokat. Most nagyon nincs FPS-ünk. Egy kis FPS lennék. Most nincs FPS-ünk. Ez lehet azért van, mert most van Ray Tracingünk, és eddig már nem volt. Annyit még megnézek, ha bánjátok, ha nem. Hogy itt milyen? Aha, újra lett indítva a játék. Hát én is azt hittem, hogy eddig is volt Ray Tracing, de úgy néz ki, hogy nem. Pedig nem. Ja, eddig is volt Ray Tracing, jó. Akkor viszont itt valami nem jó.
Ezen a részen valami nem jó, srácok. Oké. Hát legalább most már ezt is tudjuk. Nem Game of the Year a játék, de jó, nekem tetszik, és nekem ez elég. Nem baj, hogy nem minden játék Game of the Year, nem tud mindenki Game of the Year játékot csinálni. Azt mondja, hogy szeretnék Lukán még egy kört. Hello, Lucan. Szia, Litakán. Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? Matt. I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Én Natsájjal szeretnék. Then let's get to it. Ready to get thrashed? Apologies in advance. A Violet Shield. A Violet Shieldet az akcióval lehet leszedni. Hoppá, ezt nem sikerült leszedni. Ah, és szűkül a kör. Lemaradtam. I gave it my all. You did indeed. The other duelists have already taken notice of you, but after that last round, they'll really have it in for you. You'd better keep practicing if you want a chance at winning, or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. Amúgy mehet még. The next round is for all the gobstones, so to speak. Hát igen, csúnyán elvertük. 180 XP. You could have gone a bit easier on me. Na. Hello, Lucan. May I use the training? Mindig ajánlás után köhögök egy csomót. Onyx, nem tudom mitől. That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy Valószínűleg a hideg ásványvíz miatt, csípős dolgok miatt. Let me know. Néztünk ejteni szobrot? Nem. Ez valami kombó lesz? Good one. Excellent fall. Jó, jó. You'll get it. Aha, tehát... Wow! Ez elég király. Hát ez tényleg jól nézett ki. I say better to discover one's weaknesses during practice than during a duel.
You'll be a fearsome challenger now. Assignment's all finished. És akkor most meg tudjuk nézni a jutalmat? Aha. Wow! Kaptunk egy szemüveget. Visszamegyünk a questekhez. Lokételje nekünk. Oké, oda kell mennünk. Persze, hogy megjegyeztem. Prüty, aztán puruty, és puty. I trust Mr. Brattleby was able to accommodate you and that you found success. Szerintem ez a szemüveg nem ad semmit. Szerencsére nem adott semmit, jó. Hasonló jelleggel tudtad volna a puskát leírni? Endeavors? I finished all of the tasks you gave me, Professor Hecat. Megcsináltuk, amit kértél. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle servant. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Good work. Na, és akkor most be kell tennünk, gondolom én. Hát szerintem mehet a repáró helyére. Na, és megcsináltunk még egy challenge-et közben. Na basszus, tényleg még nem tudunk alohomórázni. Na szóval mondtátok azt, hogy van valami szobor. Ezt mindjárt lecsekkoljuk. És akkor megyünk rá a questre. Bármilyen jó, hogy elraktam a repárót. Ja, ezt még nem... Mondjuk ehhez nem is az kell, hanem a... Leviosa. Leviosa. Revelio. Na. Megcsináltuk az összes ilyen gyűjtögetést Roxforton belül. De király. Lett egy kesztyünk. És a következő egy sapka lesz, majd egy... Hát egy nem túl jól kinéző sapka. Ja, látom. Roxford, akkor még nem az összeset találtuk meg, akkor még van jóval több, és van még egy terület, ami gondolom a tiltott rengeteg lesz, ahol szintén lehet majd lapokat gyűjteni. Na és ezzel az új quest-tel fogjuk megkapni a láthatatlanságot. Hát... azt szerintem egy szinttel feljebb van.
Na de nézzük amúgy meg. Aha, az nem ott van. Na ez viszont már ott van. Jó. Revelio. Rebellió. Ah, there you are. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Heckard. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, gyakorolnunk kell a többi professzorral. Any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. Szegény Fig. 5 perc múlva az igazgatónál. Várni fogják. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Na, és akkor úgy néz ki, hogy most Sebestyénnel kell dumálni. De mivel Sebestyén nem itt vár ránk, ezért... Hát leszaladunk hozzá. Sebastian mentioned sneaking into the restricted section. Perhaps he'll have an idea. Revelio. Szóval Sebestyén ő ugye beszökött már a lezárt részhez. A tiltott szekcióhoz. Úgyhogy nagy valószínűséggel ő tud nekünk ebbe segíteni. Aztán hát itt ilyen 30 FPS-ünk van. Újraindítottam a gémet, az olyan furán fut a játék. Sebastian. Ja, ezt a régi angolt használják. Olyan, mint hogyha ilyen Dark Souls-os lenne a nyelvezet. What was that all about? Legyünk őszinték, Sebestyén, nem leszünk. I've never even met him. Perhaps he mistook me for another student. Biztos, hogy összekevert minket. I won't press you now, but you will have to tell me what's going on at some point. Akadémiai nyelvezet? Ja. So, why were you looking for me? I need to find something for Professor Fig, but it's in the restricted section of the library. He can't get it himself? He was called away by Black at the last moment. I suppose I could wait to get a note from him, but... You want to show some initiative. Precisely. You mentioned being clever enough not to get caught in the restricted section. And I am. Meet me outside the library tonight. And tell no one. Jó, nem beszélünk senkinek. Mi lesz, hogyha elkapnak? What will happen if we're caught in the restricted section? Detention, no doubt. But a word of caution or two will help. For one, avoid Peeves, the poltergeist. Aside from wanton destruction of property, he loves nothing more than telling on the likes of us. How concerned should I be about the librarian? Madame Scribner doesn't take kindly to clandestine Madame activities taking Scribner place amongst her precious books. So do all that you can to avoid her. She and I have had our entanglements, but I can hold my own against her. You may not be so lucky. Jó, találkozunk akkor este. I'll meet you later.
Hú, ilyen piros lett a terület. See there? That's the door we need to reach. And those annoying prefects would love nothing more than to rat on us to Scribner, so don't let them see us. Understood? Tehát a prefektusok nem kaphatnak el minket. There's a spell you should know. The disillusionment charm. Good for getting places you're not supposed to be. Cast it and you'll appear as little more than a trick Na of the ez light. nagyon Just kellett. as long as you keep your distance and stay quiet. Ez, I'll actually be able to turn invisible. ez a képesség nagyon kellett, ez a varázslat, ez nagyon kellett. But those are expensive. And spells are free. Give it a try. És akkor így nem fognak minket észrevenni. Hoppá. Szóval... Ez az. Szerintem a Lumosra most nem lesz szükség. Úgyhogy nyomunk egy cserét. Szóval erre gondoltam. Basszus, pont itt volt egy prefektus. Azt mondja a fénykép, hogyha ő lát minket, akkor a prefektusok is látni fognak. És lehet rebeliózni. Buta prefektusok. Blast. The librarian's still here. Quick, behind the bookcase. Damn. You told me the librarian would be gone by now. I said usually, but it'll still be all right. Do you see her desk behind me? The key is in the drawer of that desk. Now, here's what we're going to do. Na, elterelést csinál nekünk, Sebastian. Miért kell kulcs? Wait, why do we need a key? Isn't there a spell for this? Alohomora. That's how I always used to get in. But the librarian twigged that I knew the spell and cast an anti-Alohomora charm on the lock. Ó, anti-Alohomorát tettek a zárra. I said I'd get you in, and I always keep my word. Trust me. Na, szóval nagyon frusztrál, hogy már beesünk 60 alá. Úgyhogy nyomunk egy mentést nagyon gyorsan. Így van. És állítok gyorsan a grafikán. Ha már csak annyit, hogy kikapcsoljuk a Ray Tracinget. Azzal már szerintem előrébb leszünk. Lehet, hogy újra is kell indítani, így van. Úgyhogy ezt gyorsan meglépjük. Ne haragudjatok. De akkor ezek szerint lehet, hogy nem volt aktív a Ray Tracing a legutóbbi játszásunk alatt. Mindjárt újraindul. Egy pillanat. Most azt írja például, hogy a játék fut, de hát nem fut. Szóval nem tudom elindítani.
Na nézzük. Egy kis shaderezés. Minden indításnál shaderezik, srácok, úgyhogy erre készüljetek fel. Számasz Drifter. Már a kódnál megutáltad a shaderezést? Hát pedig ezt a DirectX 12-eseknél előszerettel fogják nyomni. Na hát most jobbnak tűnik. Is someone there? Is that you, Peeves? Jó. Meg kell szereznünk a kulcsot. Hopp, és ott van valami könyv. Professzor javasolhatná, hogy kitiltsa a mágiát a könyvtárból. Jó. Na. That wasn't so difficult after all. How to find that book. Crimson Charm. Oh, that one's charmed to look more useful than it is. It's fooled me twice. Never judge a tone by its tone, I say. Micsoda lopakodós küldi. Basic cast. Aha, tehát oda lövök, és akkor azzal elvonom a figyelmüket. Ghost, don't let her see you. De jó. Egy szellem figyelmét tereltük el. Basszus. Should be in the clear now. No need for us to be skulking about. So what is it you've been looking for? I'm looking for a cure to help my twin sister, Anne, so that she can return to Hogwarts. Tehát ő ki akarja gyógyítani a tesóját. Why do you think we'll find a cure in the restricted section? Does the Hogwarts matron have nothing that can help Anne? No! We've tried everything from Nurse Blaney to St. Mungo's. Enchanted Books. El kell kerülnünk ezeket az Enchanted Booksokat. Let's focus on what you're after. Which is what, precisely? Hétre leváltja Hogwarts a Wishert? Nem tudom még. Meglátjuk. Oké, ott egy láda. Na, nézzük, hogy működik-e. Sikerült. Nem tudom, ebben volt amúgy valami loot, meg kinyitottam. Én kinyitottam ezt a ládát, de nem volt benne semmi. Az lehetséges? Ez egy useless box. Azt hittem, hogy ez egy useless box.
Amúgy ide jöhetne a Lumos. Revelio. Leviosa. Leviosa. Revelio. Jó, hát ide kéne, srácok, úgyhogy pillanat. 1% proci kihasználtság? Aha. És akkor ezt ide rakjuk. Lumos. Revelio. Itt. Who have we here? Sebastian Cellar and his new little Ez gond. out exploring where they shouldn't be. Hogwarts. Naughty, naughty, you'll get caughty. Peeves, don't I'm you... going to tell, I'm going to tell, I'm going to tell. Oh, blasted Peeves! I've got to stop him, or at least get to the librarian with a good excuse for all of this. Megbízhatok benned? No, you won't go to the librarian and blame this all on me. Why would I do that? I like having friends who are in my debt. Now go. Good luck in your search. Now, Szeret barátokat adóssá tenni. I know just the spell to repair this armor. Na, tehát kell a repáró. Na, tessék. Revelio. Nyomunk egy Lumoszt. Megcsináltad a kérdőjeles oldalt a játékhoz? Hát muszáj volt, mert csak úgy tudtam összekötni az accountommal. Revelio. Oké, ott lesz lejjent egy láda. Lumos. De amúgy ötletes. Of course, traces of ancient magic. Amúgy ötletes, ahogy megcsinálták. There must be more to this one. That's it. Az a helyzet, hogy a házat csináltam meg úgy lelkiismeretesen. A pálcánál már végig nyomkodtam, mert már csak azt akartam, hogy hadd kapcsoljam el össze az accountomat a játékkal. Lumos. Lumos. Wow. És én mardekáros lettem egyébként az oldal alapján, és azt is választottam. Hát úgy lett sok FPS, hogy kikapcsoltam a Ray Tracinget. De amúgy vannak helyek, ahol nem működik jól. Mármint, hogy ahol így nagyon durván zabálja a Ray Tracing. Jól van, jó játékot, Doki, és köszi szépen! Köszi szépen a 61 hónapot. Srácok, peregjenek a szvegek Dokinak. Köszi szépen a támogatást. Na, azt mondja, hogy le is számoljuk itt a 61 szveget. Köszi szépen. Köszi. Na, azt mondja, hogy legendás kesztyű az offense-t 13-mal növeli. A nem jóját, srácok. A nem jóját. Szóval pergessétek a szvegeket skacok Dokinak, még azok is tudják, akik nem feliratkozottak, csak mondom a YOLO-val.
Jó szórakozás majd neked is a Hogwarts Legacy-hoz. Revelio. Én is azt néztem, hogy itt ezzel itt van valami. Bár lehet, hogy nem ez kell, hanem ott a távolba. De menő. Nézd meg, Dokinak nem pergeti senki a szövegeket. Hát ez szomorús kacok. Lumos. Revelio. Not surprising. Cards at the ready. Köszi Fedi és Mizu. Ancient Magic Power Up-ot csinál egy olyan 10 plusz hites kombó. Aha. És hogyha ez megtörténik, hogyha az Ancient Magic méterünk feltöltődik, akkor HP áll helyre. Te milyen, tehát hogy te a Twitch chatből chattelsz, Bradrog? Revelio. Igen? Az jó, mert a Twitch-et olyan kedves volt, hogyha túl hosszú üzenetet írsz, akkor nem szól róla, hogy nem küldtál. Basszus. Megint csak magamat látom pergetni? Aha. Meg Pedit, meg Mizut. Revelio. Ha 62 szöveget lehet leírni a chatre, annál többet sajnos nem. Nem enged a Twitch chat. Na, várjátok, amúgy megnézem mindjárt. Ja, nem, csak az én üzenetem volt ilyen hosszú. Tehát az én üzenetem volt a leghosszabb a chaten. A többiek azok kevesebbet írtak 61-nél. Hát oda nem tudom még, hogy lehet átjutni. Nyomunk egy lumoszt. A te üzeneted átment el? Nem. Nem láttam, Konix. Wow! És ez tuti fénnyel működik. Nem. Nem fénnyel működik. Másold le az én üzenetemet Ponix, és akkor kiderül, hogy mi a helyzet. Arra kíváncsi vagyok. Nézd meg úgy, Konix, hogy úgy működik-e, hogyha lemásolod az üzenetemet. Ja, nagyon jól néz ki a játék. A szemétje. Lumos.
This must be the way forward, but to where? Neked nem engedi elküldeni a 61-es hosszúságú szeget? Tehát akkor az én üzenetem sem megy már el? Azt mondod? Ezek szerint? Tehát, hogyha lemásolod az én üzenetemet, az már nem megy el. De fura. Aha. Az enyémet látjátok, de nem tudtok elküldeni annyit, amennyit én. Haha. Oké. Ez érdekes változtatás a Twitch-től. A tiéd nem látszódik, Kékhagy. Ha te is írtál. Találkoztam eddig a buggal? Nem. Nem hiszem, hogy találkoztunk volna a buggal, srácok. Ja, akkor ide nem. Valószínűleg máshonnan kell oda menni. Lumos. Hát ez... bajos. Nem, ma a tiédet se láttuk, Darth Vader. De fura. Ez nagyon furi. Ó! Ez eddig itt volt? Revelio. Lumos. Te elég sokat küldtél, Szemánsz. Érthetetlen, srácok, hogy... Twitch miért korlátoz ilyeneket? Szóval oda át kell mennünk, de hogy? Az egy olyan izé volt, amit kétszer is meg lehet küldeni. Na ez amúgy jónak tűnik, de valószínűleg nem jobb a jelenlegi rucimnál. Hát ez nagyon szomorú, srácok. Én végig azt hirdettem nektek, hogy a 62 szöveg a max, amit le lehet írni. Ezek szerint nektek még annyit se enged elküldeni. Hát ez béna. Ez viszont klassz. Az nem működik, hogyha lemásolod az üzenetemet? Hát ezt most így... Ezt most így nem vágom, srácok, hogy ez miért van. Hát ez egy 4-es Legendary, ez meg már 8-as, és boostolja a defense nagyon. Ez pedig extra... Ordinary, viszont ez a 9-es szinthez van kötve, hogy ezt viselni tudjuk. És lett újabb sálunk.
Ó, tehát hiába van egy legendás sálam, egyes szinten az annál lesz erősebb, aha. Innentől 60 hónap felett nem 60 szeg, hanem 100 csín. De fura az, amit most mondtok, srácok, hogy nem megy a szvegelés jól. Ez most meglepett. Ez most rendesen meglepett. Hát igen, hát is szólhatna, hogy nem fog elmenni az üzenetetek, igen. De nem történik ilyen, ez elég szomorú. Igen, az a legidegesítőbb, hogy nektek nem szól róla, hogy ha küldtök üzenetet, az amúgy nem megy el. Your gear slots are full. Tehát most az a helyzet, hogy beteltünk. Na nézzük, hogy ezzel a problémával mégis mit lehet csinálni. Lehet destroyolni itemet. Na. Amúgy a kisebb cuccokat lehetne eladni. Hát 20 gear lehet nálunk. Oké, most már értem, hogy miért érdemes eladni a dolgokat. Na, kaptunk valami szemüveget. Ez egy zöld szemüveg, srácok. Na, a defense-ünket fogja 12-vel megtolni. Gyönyörűek vagyunk. Az a helyzet, hogy így nagyon gyönyörűek vagyunk. Szevasztok, hello! Valahogy sejtettem. Nyomtam egy repárót, csak nem nagyon vannak támadó képességek nálunk. It is a book after all. Lepárló, igen. Ilyenkor csatában most ki kéne cserélni a képességeinket. De egy emlék volt beleszórva a könyvbe. Úgyhogy most alá merülünk a merengődnek. Nem lehet-e válogatni a képességtárcsát? Nem, sajnos. Ja, lehetne ilyen combat off, meg
off-combat, meg kombatossá izénk. Tudja, hogy ők lesznek itt a Roxmorcos alapítók. Nem. Nincsen víz. Ők a napkeleti bölcsek, igen. Gáspár, Menyhért, meg Miriam. Boldizsár is ott van, ő van hátul, de Miriam is. És napkeleti. Kacs. Weasley professzor lesz. You wanted to see me? Isidora. Miss Fitzgerald, Professor Rackham. Miss Isidora Morganach. Welcome. Percival Rackham. Professor Rookwood. És Rookwood professzor. Twitcher ad. I am. I am glad. Especially in light of your unusual situation, starting as a 5th year. As it happens, I was also admitted to Hogwarts as a 5th year. I've never heard of another like us. Miss Morganach, when we spoke yesterday after class, you asked about the beautiful swirls you saw years ago when we visited your hamlet. I recognized you all immediately. Akkor ő az a kis csaj. Thank you enough for what you did. Ő volt ez a kis csaj. And yes, I did see swirls of magic everywhere that day. My father insists it was my imagination running wild, but it was certainly... Az Isidora. It was not your imagination. Percival, Professor Rackham can see them too, but we have never known of another who could. I don't understand. What are they? The whispers or traces that appear when a particular form of ancient magic is wielded. Ancient magic? Few are capable of wielding it. Hogwarts itself is a stronghold of ancient magic. So if I can see traces of ancient magic, does that mean I can wield it too? With the proper training. Ja, itt az ős mágiát. Az ős mágiát helyezi központba, én úgy gondolom ez a játék. A magic this powerful can do great Szevasztok. It must be wielded by a select few. Csak a kiválasztottak használhatják az ős mágiát. What we have discussed here today. Sebastian. Még szép, hogy nem látja a Sebastiant, hát mi ez a szemüveg rajta? Sneaking in the restricted section again! I had thought we were through with this mischief. Clearly detentions are insufficient. Nem tudom komolyan venni, srácok, ebbe a szedbe. Peeves informs me that you didn't come alone tonight. If someone has coerced you, I would have you tell me. You're a bright boy. Don't waste this. There was nobody else. I came alone. Oh, Sebastian. What will your uncle say?
Ja, közben már nincs este? No. Így hogy tetszik? Elég zsír, srácok, ez a game. Mi a baj? Hát most azt nem tudom, Daró, hogy most így vége lett akkor a questnek. Ebben nem is nagyon volt beleszólásunk. Na. Na. Amiről nem láttok, arról nem kell beszélni, srácok. Hogy lehet olyan dologról beszélni, ami nincsen? Tomes and the Tribulation. Megvannak könyve, és oda tudjuk adni Fig professzornak. Itt van Piton professzor. Goblins working with Rookwood makes no sense. Professzor Sharp. Igen, a kígyós házat választottam. It's inconceivable. It's Fig. You have a visitor. I'll see what I can find out. Sir, I was able to search the restricted section while you were with Professor Black. It was a book we were after. What? That's... Wait. You accessed the restricted section? But how? Thinking on it, perhaps it's best you spare the details. Fair enough. In fact, the book was below the restricted section as it appeared on the map. I want to hear everything. First, let's have a look. Oh dear. Some of these pages seem to be missing. It appears someone has got to the book before us. Valaki előttünk megszerezte a könyvet. Still, I will need time to study what remains. Perhaps we can still salvage something useful, though it may take some time. I wonder why it was here, below Hogwarts. I think I know, sir. I saw 2 more memories where I found the book. Another pensive. Godric's heart. The man we saw before, Percival Rackham, was a professor here. The first memory showed him and 3 other professors using ancient magic to restore a hamlet from a drought. Miriam was right. And the second memory? They were talking to a student who started as a 5th year, like I did. She could see traces of magic too. Why those memories? Wow. Igen, most értettem meg, hogy az a Chelsea is 5 évesként kezdte Roxfordban. Wow. Készít szépen a pergetés szféra karcoló, Semans, Istog, Konix és többiek, ti is tudtok pergetni még akkor is, hogyha nem vagytok feliratkozók. What will you tell them about Mr. Osric's death? I don't know how much I dare say. George tried to convince the Ministry about Ranrock, but to no avail. My instinct is to follow the path we are on for the moment and keep the details to ourselves until we know more. No. I understand. I'll see what I can learn about the missing pages while you're gone. Good. Don't neglect your studies. Your wand work is improving by the day. But you'll want to pay attention in herbology and potions. Na, menni kell herbálozni. And spellcasting. Plenty to keep me occupied while you're gone. You've done exceptionally well. I look forward to seeing all that you've accomplished when I return. Nem tudom pontosan is tudom. Your friends. You may be surprised by how much you can learn from them as well. Mert hogy ugye
abban másabb, hogy vihetsz magaddal egy társat a küldetésekre, és hát lehet, hogy abban másabb. Na, ez tök jó. Mehetsz. Még egy duál, srácok. Szóval annyiban másabb, hogy így küldetések között alatt nem tudom, gondolom én. Na azért látom, itt sincs meg a 120 FPS, Ray Tracing-gel 40 sincs. Oké, Nati miatt mindjárt... have asked that I teach you an additional defensive spell. Please complete the assignments I have given you, and then proceed to see me in my classroom. Szerintem most nyílt meg a játék. Szóval kíváncsi vagyok, én is arra, hogy ki milyen házat választ így. World map, igen, és akkor azt mondja, hogy ez itt a world map, igen. Hamlet, igen, Small Community, Lower Hugsfield, oda kell mennünk. Köszi szépen, köszi. Jó, igen, úgy néz ki, hogy most nyílt ki a játék, így... hát így egy 5 óra után, nagyjából. Na mehet a final round. Hello, Lucan. Is the final round of cross wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? No. I'll go it alone. Then let's get started. No. We can make this a real victory. That's the spirit. 1v4. Na, a fire-ösöknél az incendiót kell rányomni. Na, ez jó lesz. Na, például rögtön ezt oda be kell rakni, az incendiót meg oda alulra. Láthatatlan lettem, nem látnak. Ja, a CD-n van. Az gond. Incendio. Stupefy. Is that all you got? Stupefy. Stupefy. Incendio. Potato. Stupefy. Stupefy. Jobb alul van egy plusz jel, amikor beraktad a spelleket, az nem csinál új tárcsát. Megnézhetjük. Megtisztelt. Szerencsés voltam, még csak most kezdtük. That was nothing. I'm just getting started. If the best duelists in the school weren't enough competition, then perhaps you should consider transferring to Durmstrang. Durmstrangbe kéne átvenni, azt mondja, hogyha ez nem volt elég. And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Nem hiszem, hogy ezt meg kösz. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner,
I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. Na, mutasd, mit kapunk. Kaptunk egy... Tehát például szintet léptünk, 2-t, és kaptunk valamit. Varázs, pereg, Geri, köszi szépen a 13 hónapot. Srácok, peregjenek a szövegek Gerinek. Köszi szépen. Köszi szépen. Illetve neked is nagyon szépen köszönöm még egyszer, Rokika. Na, challenge. Quest. Ó, igen. Na, nézzük. Az helyzet, most már el kéne adni pár dolgot. Nem is hasonlítottam össze. Aha, ez sokkal jobb. Na. A nyakba valónk sokkal gyengébb. Az outfitünk az jóféle. Ezt is néztük. A lyuk mi az bennük? Nem, még nem jöttünk rá arra, hogy az micsoda lehet. Jó. Az helyzet, srácok, muszáj, hogy elmenjek eladni az itemeket. Úgyhogy eljövünk ide. Szia, Connor! Köszi szépen a pergetés, Greg, Konix és Istok, valamint Szemánz és Szféra karcoló. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Nagyon zsír a játék, srácok. Nagyon zsír. Nem. Nincs maxolás, nincs. Well, hello there. Come in, look around, and if you've been eating chocolate frogs, please refrain from touching. Tradicionális ruha. If I haven't said it before, it's a pleasure doing business with you. 200-ba kerül egy legendás eladás. Nem tudom, ezeket nem akarom eladni. Speedrun. Az nem én vagyok a speedrun. Na, questek. Gondolkozom, hogy megvegyed a PS5-re? Hát szerintem, hogyha tetszik a varázsvilág, szereted az ilyen gémeket, akkor mindenféleképpen. Spell kombinációs gyakorlat. Expelliarmus. Na, ez a Capitulatus. És ezt úgy kaphatjuk meg, hogyha incendiót nyomunk az enemire, illetve dodge-olunk ellenséges támadást a rollalással. Meta herbál. Nem tudom, hogy honnan lesz közelebb.
Ezen a részen még nem nagyon van a hop pont felfedezve. What am I missing? Mi a baj, Lenora? Hello. I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Na, mit nézel ezekkel a tükrökkel? Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, an empty frame doesn't appear for no reason. There's something more to this. Így van. Így van, ez biztos, hogy több. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of Hogy this nézek one, ki? I'll know Hát what to do jobban, with all mint of them. eddig, nem? As good a place as any to begin. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? I did discover that casting Lumos has an effect of some kind, but I'm not sure what to do next. Ooh. If I have the time, I may look. Could be intriguing. I've been racking my brains long enough. I hope you'll have better luck than I have. Na. Do Szóval. come and find me if you stumble on something illuminating that solves the mystery. Ja, itt nincs más. Vagy arra pluszra gondolsz? Szerintem az csak az elosztás, semmi más. Semmi más nincs sajnos. Lumos. That spot must be a clue. I should look around in case it's nearby. Tehát lépcső, oszlop, sötét izé. Az itt van. Az itt van. This looks like the location from the painting. What could be so special about it? Let's get you back to your frame, little moth. The moth stopped. Perhaps I need to keep casting Lumos on it. Wow! Ha! I knew there was a connection. I should tell Lenora that I solved the puzzle of that empty frame. Wow! Wow! Hát ez mekkora már? Revelio. Mondtad, hogy a lepke kell? Szóval, hogy te már előre elmondtad a megoldást, hát akkor már melyik gombbal kell támogatni Konixot? Ho-ho! Mindjárt, srácok, mindjárt. I really have made a mess of things. Mindjárt. Nem tudom, hogy ezt hogy lehetett volna jobban megcsinálni, de ez egy kicsit zavaró nekem. Reparo. Nem a repáró kell. Nem ez. Na tessék, meg kell egy gyújtani. Na mi van, Cressida? Is everything all right? Oh, hello. Thank you for asking. I'm Cressida, by the way. Cressida. And I'm afraid everything's not all right. I may be in a spot of trouble with the librarian. You see, I'm fond of creating my own charms. Azt mondták a srácok, hogy van transzong a játékban, szóval nem kell, hogy így kinézzen a karakter. Mondjuk azt, hogy nem tudom, hogy lehet azt megcsinálni, hogy ne így nézzen ki, de meg lehet. Tehát össze kell szedni a könyveit? That sounds a rather complicated way to simply avoid carrying your books. Possibly. But where's the fun in simplicity? New charms and spells have to come from someone. Why not me? I collect the books and remove the charm myself. Except this isn't the first time one of my charms has threatened a piece of the library. Our meet told Madame Scribner they were my books flying around. So she said that if I caused her any more trouble, she'd write to my parents. Perhaps you could get them for me. There are only 5.
She won't be suspicious of a new student. Könyvet kell összeszedni. Why did Army tell Madame Scribner that they were your books? Oh, to be perfectly honest, I don't think he meant any harm. I think he was impressed, bragging on my behalf. Amit spends a lot of time gazing at the stars. Amit sok időt tölt azzal, hogy nézi a csillagokat. I suppose I could help if I have the time. Oh, I'd very much appreciate it. One of the books. Mindjárt megnézzük a beállításokat. I'd rather it not fall into the wrong hands. If you could collect them and bring them to me, I can remove the charm. Jó, jó. Na nézzük. Nézzük. Van upscale. Igen, FOV, igen. Grafika. Muzsika. Home cinema. Nem tudom, hogy ez így jobb lesz-e. Jaj, nem akartam bezárni. A Deluxe PC az este 6 vagy 7 óra. Pedig. A nehézség az állítható menet közben. Oké. Jó. Akkor lehet, hogy nem itt kell. Change appearance. Oh, na tessék. Na. Már is jobb, nem igaz, srácok? Itt meg kell nyomni a négyzetet. De jó, azt nézzétek, ilyen mozgóruhám van, ilyen kalózos. Amúgy nem kalózos, hanem ez a sötét varázslós. Kalózos. Ó, igen. Na, figyelj. Ez az egyik cucc, ez a maszk, amit ha összekötitek az accountotokat, akkor megkaptok. Halálfalós. A halálfalós maszk. Amúgy ez, ami most van, ez jól néz ki. Fölveszünk a Dark Arts-osat. Ez a Dark Arts-os sál. Milyen király lesz majd, hogyha ez elkészül. Is lehet amúgy kapcsolni. Még hülyében fogok kinézni. Dehogy is, hát halálfalósan nézünk ki. Sőt, hát fel lehet venni a csukját. Hát abban a pillanatban. Na. Aha. Na menj már, hát mennyire epikus. Azt nézd. Na ez. Amúgy ez is, na jó. Na ez is mennyire király már. Ez nem, ez... Jó, amúgy talán még ez a szürke, jó ez. Amúgy ez az alapszetünk is mennyire király. Na. Nyomolunk egy kicsit ebbe, csak hogyha valaki esetleg meg akarja nézni, hogy milyen ez a deluxe kinézet, akkor el tudom mondani, hogy ez az. Ez az. Amúgy csak mondom, hogy rohadt jól néz ki. Nem ezt akartam. Tehát, hogy így is rohadt jól néz ki szerintem.
egyébként. Ja, azt akartam Hydra boss, csak nem tudtam, hogy kell majd transmogolni. De amúgy most van helyünk nagyjából. De amúgy az kell. Az kell majd. Úgyhogy ja, ez elég zsír. Na, és akkor ebben nyomulunk egy kicsit. Egy kicsit ebben játszunk, csak hogyha esetleg meg akarjátok tényleg tudni, hogy néz ki ez a set, akkor legalább lehessen azt mondani, hogy láttátok. De most már nyugodt szívvel eladom a régi legendás dolgokat. Ezek után nyugodt szívvel eladom, srácok. De megtaláltam amúgy, ami tetszik, az a mardekáros köpeny, az nagyon jól néz ki. Úgyhogy ilyen mardekárosan fogunk szerintem öltözködni. Come on in and have a look around. No touching if you have sticky fingers. Na hát igen, ezeket most már lehet adni. Úristen, big money. I suspect you have a sharp eye for fashion. Be sure to stop by whenever you're about. Ja, az a kígyós, az rohadt jól nézett ki. Annyit csinálok egyébként még, hogy levesszük a... Tök király. Ezt a szentet extrába kaptad, vagy meg lehet szerezni? Ez a deluxos set. Ez a deluxos set. Na, van itt egy questünk. Méghozzá az a questünk, hogy ez. Mutasd, légy szíves, és akkor visszamegyünk hozzá. Ez most az? Nem, hát ez biztos, hogy nem az. De hát nem is ezt nyomtam. Srácok, ez most micsoda? Na várjatok. Én azt mondtam, hogy azt szeretném. Igen. Locate. Hát nem is oda visz. De az az. Jó, csak vak voltam, srácok. Vaksi voltam. Először is azt ott beállítom waypointnak. És akkor leszaladunk oda. Na, szóval itt van valahogy egy waypoint. Hát ez a waypoint nagyon nem itt van. Mondom én, hogy rossz helyre mutatott. Vagy ez most egy más? De hát itt van. Lenora, I solved the mystery of that Köszi. painting. You did? How? Nem mondom el. I found the location depicted in the painting, and then I cast Lumos to guide a moth back to the frame. All very logical, I suppose. Pity I was so close to solving it. You have a knack for solving riddles. Natty's good at that too. So is Meat, although he does tend to over-explain. Well, I'm glad someone figured it out. Az biztos Hydra boss, hogy a játék kinézetében biztos, hogy bele fognak kötni. Sokan. Na jó, ennyi elég volt ebből. Átöltözök. Láttátok, hogy milyen mozgás közben. Szerintem amúgy nincs szükségünk sára. Nem, egyáltalán nincs szükségünk sára. A kinézetbe? Ja, nem a kinézetbe, hanem a játék kinézetében. Ebből nem látszik semmi, ugye? A ruha miatt?
Ja, szerintem is klassz. Hát ez biztos, hogy nem. Ja, az sem, és akkor ezzel ugye az van, hogy jó. Hát nem lesz sapkánk, mert még nem látok olyan sapkát, amit így szívesen hordanék. Nem. Egyszerűen nem csinálhatjuk nevetséges, srácok. Mehet egy ilyen Harry Potter-es szemüveg. Csak hogy meglegyen a... hogy hívják? Az előítélet vagy mi? Jó. Revelio. Így van, ez az üvegháznak a fája. Nagyon várom már, hogy megtanuljuk az alohomorát. Ha az meg lesz, akkor úgy érzem, hogy most már tényleg kinyílt a világ. Mert hogy ameddig nincs alohomoránk, addig én úgy érzem, hogy teljesen felesleges kalandozni. Mert ott például itt se tudok bemenni. Morning, Professor Garlic. How wonderful it is to Garlic. see you again, Lenora dear. Professor Here, Garlic. we'll need these for today's class. A little treat for your auntie. Ah, hello. Class, please welcome the newest rose in our garden. We do look forward to growing together. Jó amúgy ez a professzor. Professzor fokhagyma. This year will be filled with enchantment and excitement, but the most important thing cultivated in herbology is knowledge. The prudent herbologist Tehát is akkor no ő more afraid of the venomous lehet, hogy büdös, than the de powerful erős. bomb. És réteges. Foki prof, igen. Today we will be acquainting ourselves with the mellifluous tuber known as the mandrake. Na hát a mandragóra gyökér. Na nézzük a mandragóránkat. És elűzi a vámpirokat, így van. First, let's protect our ears. Igen, a klasszikus füldugó, hogy Now, everyone, tök jó. Ha meghalljuk a mandragórák sikítását, akkor elájulunk, vagy hogy is van? Ja? The soil should envelop the root like a warm, dirty blanket, putting the mandrake right at ease. Ezért nem kertészkedsz? I'm very sorry about that. Yours was a bit mature, I'm afraid. All right then, off you go. Splendid work, everyone. Nagyszerű munka, nagyszerű. Now for our next task, we'll be planting detonators on rotting tables. You can all get started. I should think Professor Garlic would be more careful with her mandrakes. The best time to plant a seed is last season. The second best time is now. I wonder if hippogriffs like knockwheels.
Na, beszélünk vele. Szia. Yes, Professor. Firstly, well done with your mandrake. They can be rather difficult to get a grasp of. Majd megsüketültem. I'll say, nearly went deaf. Well, yes. Of course, the cry of a mature mandragora can be fatal, so remember to keep those ears protected. Now, as I mentioned, next we'll be planting dittany. Let us find you some seeds. I already have some, Professor. Picked them up in Hogsmeade. You visited the magic neep. Bizony. Wonderful. A prepared student is bound to bloom. I've arranged for you to have your own potting table here in the classroom. Wasn't easy to spare one on such late notice. Plant the seeds there now, and you can return to harvest them later, even with soil, sunlight, and a bit of magic. Na, tehát ültetünk, és akkor később majd le lehet szüretelni. Mármint, hogy igen. Dittany's restorative properties make it a vital ingredient. 10 perc, még megnő. Yes. Hát elültettük. Well done. Once it can be harvested, your dittany will be ready to use in Wiggenweld potion. És akkor ebből lesz a Wiggenweld potion. Sharp tell you about that. Now, what say we branch out? Introduce you to a different sort of flora, the Chinese chomping cabbage. Na, egy kérdés a varázsvilágban járatosaknak. Miért nem gyorsítjuk fel a növekedését a növényeknek, és akkor nem kell várni, hogy szüreteljünk? Yes, Professor. They're in the other greenhouse. It's just at the end of the footbridge leading out of this room. Your classmate, Mr. Pruitt, has kindly offered to accompany you. Come back and see me when you're finished. Oh, and mind your fingers. They do bite. No. Hello. Saw you on your way to Hogsmeade the other day. Nice to meet you. I'm Leander. Nem lesz benne elég vitamin? Chinese chomping cabbages. Up these stairs will take us there. But Chinese chomping cabbages. Nice work in defense against the dark arts, by the way. Köszi. Your duel with Sebastian. Tetszett a duel Sebastiannal. Thinks he's really good. But you slaughtered him. It was brilliant. Oh. Well, thank you. I nearly put Sebastian in his place myself. I mean, I would have if Hecate had Hecate megállított ezért. Dragon skull from crushing you. Typical Slytherin trick, dropping a dragon skull on someone during a fight. Gryffindors fight with honor. Ilyen, hogy ő Gryffindéles. Sorry. Gryffindéles, és azt mondta, hogy ők becsülettel harcolnak, nem úgy, mint a mardekárosok. Szemét mardekárosok. Hát esetben én biztos vagyok benne, hogyha nem is most, később biztos csapatni fogod te is ezt a gémet. Here we are, home of the Chinese chomping. Now, see that dummy? Just toss the cabbages at it, and they'll do the rest. I'm sorry. What do I need to do? Én csak szüretelni akartam. Have a go at tending the cabbages. Give them some time to chomp and whatnot. Nothing to it, really. Just toss some of those Chinese chomping cabbages out. You'll see fairly quickly why we call them that. Hold L1 és tap R. Mindjárt. Revelio. Dirigible plums. Na tehát L1. Oda néz. Igen. Ja. Igen. Hát most azon a kezünkbe. Aztán nyomjuk meg az L1-et. És most mi? Hát ez kell. De hogy támadja meg a training damage, jó. Look at that. They'll chomp on anything they can get their mouths on.
Mum planted some in her garden last year to keep the gnomes out. Did save her the de-gnoming, but they left her honking daffodils in tatters. Vicious little bastards, aren't they? My kind of plants. Not like stupid booba tubers and bouncing bulbs. The kind of plants that'd have your back in a fight. Not saying you can't go it alone, but, well, imagine that wasn't a dummy. Trust me, Leander. I was imagining it the entire time. You were? I mean, of course. You're, not someone to be trifled with. I see that. Dogweed and Deathcap has more of them, if you're Végig azt képzeltem, hogy az nem egy training dummy, hanem te vagy, mert beszóltál a házamnak. You get the idea. Anyway, we probably ought to head back to class. Take your time. I'll see you back in class. Revelio. Revelio. Na, visszajövünk a hagyma professzorhoz. Úristen, már csak 5 perc. I shall end our lesson here. Terribly sorry, Mr. Clopton. I tended to the Chinese chomping cabbages, Professor. Tehát lett gránátunk, gyakorlatilag. Too much trouble. Oh, don't see any bite marks or missing digits. And good, as you do seem to be quite green-fingered. Oh, I'm eager to see your skill in the soil continue to blossom. Hogy őszinte legyek, nem érdekelnek a növények. Persze, nagyon érdekelnek. Magical plants have so much to offer. I'm eager to learn more. Így van, még többet akarunk tanulni. Is a bounteous subject. Tend to your garden, and it will tend to you. Well, I suppose that's Slytherin House, nem tudom. Mi a kérdés? Okajáró. Őszintén nem annyira érdekelnek a növények, annál inkább a hagymák. Wink-wink. Melyik házhoz tartozol? Azt hittem, hogyha felveszem ezt a mardekáros talárt, akkor az úgy elárulja mindenkinek, hogyha esetleg feltenni ezt a kérdést. Nice to see you, my young friend. Jó, de melyik ház? Hát a kígyos. A ház a kígyos, a talárom meg a mardekár. Mizu mókás. Haló, haló. Üdv mindenkinek, srácok. Na. Igen. Lukánossal majd kell dumálni. Igen, meg kéne csinálni, hogy meglegyen a kapitulátusunk. Na, Natival beszéljünk. Vagy igen, csináljuk meg. Professzor Sharp. És akkor vele lesz a Bűbájtan? Ez a Bűbájtan óra. Azt hiszem úgy hívják. Azt hiszem úgy hívják, srácok. Kapitulátus a lefegyverzés, így van. És nem csak botot fegyverzünk le. A crossbow-t is például. Ezt a remek talárt is egy random ládából lootoltad? Megmondom őszintén, nem tudom. Ott egy házimadó. Gyorsan adjunk neki egy zoknit. He knows more than he's letting Revelio. Nincs itt semmi. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. As 5th years, you will be required to reach new heights of both
discipline, and intellect. You will begin this term by brewing a Wiggenweld potion. Nekem nagyon tetszett, ahogy a bűbájtan tanárt hogy hozta el Erikman. Yes, Professor Sharp. The Wiggenweld potion can be used to sterilize and even heal a variety of injuries. It can heal some injuries, but not all. Points for Ravenclaw. Before today's class is completed, each of you will have brewed a Wiggenweld potion of your own. You never know when you might need it. Please begin. Use a strong, even motion when crushing your ingredients. Zsúgy. Mi leszünk a... Please be meticulous when adding powder to your ősi... One errant sneeze could be disastrous. Ősi mágus vérű hercegek, grófok. Nem, ezt csak úgy mondják. Ez olyan, mint hogyha azt mondanák, hogy egészségedre. Tehát a pontot a nem tudom kinek, ezt csak úgy mondják, legalábbis a játékban. De hogy hogyan tartják számon? Biztos ez egy varázslat amúgy a világban. Mondod, hogy pont a izéknek, és akkor a tanárok mondhatják, a tanárok jogosultsága, hogy mondjanak ilyet, és akkor a rendszer megszámol. De itt a játékban ez nem jelent semmit. I see most of you have not forgotten how to stir. Not an easy potion to brew. Well done. And from what I hear of your recent exploits in Hogsmeade, you'd also do well to practice brewing the defensive Edurus potion. Professor Weasley had you acquire the recipe from J. Pippin's, correct? Yes, sir. Good. For the moment you can find the ingredients you need in my Na most kell csinálni egy másik potit. you'll be expected to provide your own ingredients. Tehát saját hozzávalókat kell használni. You grow in your herbology class, and rarer ones can be purchased. Others, however, may be harder to obtain, and will require you to be a bit more resourceful. Come and see me when you've finished brewing, and we'll see if it was skill or luck the first time round. Hát azért kell saját magunknak hozni. Ugye azért kell saját hozzávalót használni, mert úgy jobban megtanulunk gazdálkodni. My parents considered keeping me home from school this year. Did I hear Professor Sharp say that you have permission to go into his office? Hoppá, még egy Weasley. Garrett Weasley. Yes, but why does that matter to you? Brilliant! And it matters because you can be a part of something truly creative. I'm Gareth, by the way. Gareth Weasley. Bit of a prodigy with potions, if I do say so myself. Pleasure to meet you. Wait, are you related to Professor Weasley? She's my aunt. A nagynéni a professzor. But she can't be everywhere. Egy újabb Weasley ivadék. Troll-sized brain can brew an Edurus potion. I'm working on something that's certain to be spectacular. I'm just missing one tiny last ingredient that will add that extra spark. I suspect that's where I come in. You're as clever as I'd hoped. I simply need a single Fwooper feather. Fwooper feather kell neki. Sharp's office with his permission. Perhaps you could grab it for me. Hát lopjak. Nem hiszem, hogy ez volt. Hát persze! I'll get you the Fwooper feather, as long as you're certain Sharp won't miss it. I assure you he won't. Fwooper feathers aren't that valuable. Wait until you see what I'm brewing. Hurry back to me when you have the feather. Persze, hozunk neked feathert. Tehát én bemehetek ide. És akkor most megy a lopás. A rendrakás. Beengedtél az irodádba? Az a helyzet, hogy mindent fölveszünk. Na hát még ezt a ládát is kirútoljuk.
Konkrétan, igen. Bla bla. Hát lehet egy menő kezdjünk, csak mondom. Egy jó kis rendrakás kellett már. Aha. 56-os offense. Az a helyzet, hogy most változtatunk kell a kinézeten. Hát megmondom őszintén, nem tudom mi az, ami jól állna a karakterünknek. Ez a sima fekete? Halálfalós? Jó, most ne legyen rajta kesztyű. Csináljuk azt. Na! Hoztam neked Flupfeathert, majd egy Flupperfeathert. Thank you. This is going to take a moment to brew. You should get back to brewing your Endurus potion, and I'll tell you when this concoction's finished. Jó. És akkor mehet a kotypasztás. Potion Station unlocked. Ott van. Ott készül amúgy. Még 15 másodperc. Kész. Ennyi volt, srácok. And now we add the mallow sweet, and that's odd. Professor Sharp must have learned a lot during... Wait, it's not supposed to... Ah! Get it! Oh, Dragon's done. What happened? Well done, Gareth. What now, Mr. Weasley? Sorry, Professor. That'll be points from I was impressed that you were able to answer Professor Sharp's question about the Wiggenweld potion. Oh, you're the new student. Ja, hogy ő az I've Amit. heard much about you. Ő az Amit. I'm Amit, by the way. Pleasure, truly. And I've never seen anyone brew such a flawless Wiggenweld potion on their first try. Well done. Köszi. I'm glad I was able to get it right the first time. You must simply have a knack for potion making. Some students seem so confounded by potion recipes, it's as if they're written in gobbledygook. A fascinating language, by the way. Neither here nor there, really, but I am a self-taught speaker. Merlin's beard, good conversation is the enemy of free time. I must return my book, Gateway to the Far Stars, before my next class. Speaking of stars, we'll be in astronomy together. You'll love it. Professor Shaw is firm, but quite clever. Professor Shaw. Vele fogunk asztronómiát tanulni. Úgy látszik, hogy mindenben jó vagy. Milyen érdekes. I brewed an Endurus potion as you asked, Professor. I'm surprised you had the time. You seemed rather busy helping Mr. Weasley brew chaos. Nem tudom, mire gondolsz. I'm sorry, Professor. I was merely trying to help. Így van, csak egy barátnak akartunk segíteni. Does go a long way with me. I shall assume that you've learnt a lesson. As for the work you did today at your own cauldron, I will say you've done well. I confess I was skeptical given the Skeptikus volt velünk kapcsolatban. you're a new student. I'm glad I was able to meet your expectations. A rare occurrence. And you do well to Szia, remember that you're Gittam. not a potions Mindenkinek. master quite yet. In addition to having a solid grasp of how to combine various ingredients, you should gain an understanding of the ingredients themselves. Pay particular attention in herbology. The plants you nurture there are often essential to the potions you brew here. Now, I recommend that you find a safe location in which to practice brewing. You cannot leave a hot cauldron simply anywhere. That'll be all. Okay. I think each of us has had enough excitement for one day. Class is dismissed. Na. Mehetünk tovább.
Aha. Igen, most fogunk menni Natihoz, aki Ugandából jött. Ja. Igen, csak úgy fogunk tudni kimenni, hogy mondjuk itt. Nem? Azt hiszem, így lesz a leggyorsabb. Völgyzugoly Lego készlet a március 8. Ez jól hangzik. És hány darabos? Nem kicsi? Na ez lesz Hagrid kunyhója. Groundskeeper. A Groundskeeperrel még nem találkoztunk egyébként. Wingardium Leviosa. Ó, igen. Wingardium sült. Nem lehet megégetni az állatokat. Én megpróbáltam, srácok. Meg kell nézni, hogy ez itt micsoda. Incendio. $6167 darabos. Az komoly. Na gyere csak közelebb. Wow! Nem tudom amúgy egérrel könnyebben varázsolni. Hoppá. Nem ezt a gombot kerestem. Én ezt akartam berakni. Így. Ugye ez jól hangzik, Connor. Lumos. Oh. Srácok. Nem már. Ja, mert hogy ez nem... Jó, hát akkor rossz helyen kerestem. 38-as defense. Aha. Na, kinek lett süvegje? Tudom, hogy ez még kezdősüveg. Nem a legmenőbb, de legalább süveg.
Hát ez tök jó volt. És ez micsoda? Moonstone. Vajon lehet-e horgászni ebben a játékban? Fontos kérdés. Nem lehet úszni. Csak lebegni a víz felszínén. Akik előrendelték, azok a Deluxe kiadással PC-n este tudnak játszani, akik nem PC-sek, azok meg már most is. Revelio. Ó, mellékküldetés. Milyen kár. Szeretnél, hogy segítsek? Hello, can I help you? Oh, thank goodness. Yes. My name is Grace Pinch Smedley. Of the Bath Pinch Smedleys? I was hoping someone would come along soon. I was about to defy my father's wishes and would never have forgiven myself. You see, I need to retrieve something from the bottom of the lake. Might you be the one to help me? Használd a pálcád. Víz alatti kalandok, nagyon jól hangzik. Diving into the lake sounds like an adventure. Tell me more. Mesélj többet. Precisely the response I'd hoped for. Ebben a válaszban reménykedtem. Years ago, my grandfather, who fancied himself quite the astronomer, Asztronómer volt a nagyapja. Station for what was meant to be a quick stargazing cruise with my grandmother. They never returned. Sose tért vissza. Sose tértek vissza. We can't be sure. We only know that neither they nor their boat made it back to shore. They were presumed drowned. Megfulladtak. Father was so distraught that he forbade our family from setting foot on or in the Black Lake ever again. A treasured family astrolabe vanished with them that night. If you could dive down and retrieve it, I may be able to bring my father some peace. Persze. You seem to think I might have heard of the Bath Pinch Smedleys. Sose hallottam a családodról. That's like asking why the sky is blue or grass is green. The Pinch Smedley name is synonymous with intellectual curiosity. Elnézést, We are known for our contributions to science and art. I'm surprised you haven't heard of us, frankly. But with all I plan to discover about the world around us, megkér, hogy segítsünk, azt mondja, hogy hát olyan kérdés az, hogy Our modest fellowship expands. Praise the sun. Hát ugye megkérdeztük, hogy miről kéne ismernünk a családotokat, és akkor azt mondja, hát ez olyan kérdés, mint hogy miért kék az ég, vagy zöld a fű. Ja, bocsmán. Szemez! Köszi szépen az ajándékot, köszi szépen, hogy Connor 17. hónapját lehetővé tetted ezzel. Srácok, peregjenek a szvegek. Mi ez az asztrolábas? What exactly is an astrolabe? It's an astonishing ancient Ősi navigációs eszköz. Essentially a handheld model of the universe. Az univerzum a kézben gyakorlatilag. Astronomical pursuits, but it has nearly 1,000 uses. Köszi szépen a pergetéseket, srácok. Sadly, I'd imagine it's rusted beyond repair now. Still, we'd love to have it returned to us. It would be like getting a bit of my grandparents back. Ez az artafény, ez honnan is ismerős nekem, szférakarcolom. Ez valami Marvel dolog lesz, mi? Especially for something of mere sentimental value. I understand. Men in Black. Hát M, meg A. Tehát ma úgy kezdődik. Marvel, Men in Black, majdnem. Anything else you found would be all yours. Azt mondja neki, hogy csak az asztrolábasa kell, minden más, ami ott van, a miénk lát. Asztrolábasba húsleves készül? Jöhet. Just over there, about a furlong from the dock.
It would be wonderful to have my grandfather's astrolabe back. Jól van. I do hope you find the astrolabe. Jól It van. means so much to our family. De hát ezt már mondtad. Her astrolabe is just northeast of the dock. Northeastre van. Na. Asztrolábast keresünk. Hát ezek szerint akkor mégiscsak lehet majd merülni. Kíváncsi vagyok. A galaxis az Orion övön van. Tényleg. Már el is felejtettem. Ott van. Hoppá! Na, hát igen. Srácok, így képzeljétek el a víz alatti kalandokat. Amikor mondta a karakterünk, hogy víz alatti kalandok, de jó, kedvencem! Hát az ennyi, amúgy. I should let Grace know that I found her family astrolabe. Jó, mindjárt visszamegyünk. Én mondtam nektek, hogy itt a víz felszínén úszkálások lesznek, és akkor ennyi. Láttátok a lootot, ugye? Valaki, tehát én bízom abban, hogy valaki látta, hogy mi volt a loot. Nagyon bízom abban, hogy valaki látta, hogy mit lootoltam. Ha nem, akkor most be fogtok fosni. Ez micsoda? Ez micsoda? Édes jó Istenem. Upgrade egyébként, tehát defense-be maximális upgrade, csak mondom. Luna hordaná? Srácok. Várjál, tehát hogy kiúszunk a partra, és akkor megmutatom nektek, hogy ez amúgy hogy néz ki. Édes Istenem. Ja, nem, még nem vagyunk ott. Így nem látszódik. Jó, szerintem ennél jobban nem fogom tudni megmutatni. Na. Az a helyzet, hogy túl sötét van. Hát az a helyzet, ez kegyetlen. Ez valami kegyetlen. Találtunk jobb sapkát, de nem erősségben, úgyhogy a szerencsére marad. Na, tehát appearance. Nagyszerű. Tehát most már bármelyik szemüvegem tudni fog így kinézni. Lett upgrade-ünk. Nem. Na, szia! Szia, hello! Hello, Grace. I followed your bearings on a dive in the Black Lake. Oh, how incredible! Did you find the astrolabe? Megtaláltuk az asztrolábast. Meg is fogom tartani. Ja, nagyon tetszik, hogy ilyen parasztnak lehet lenni a játékban. I hope it makes your father happy. It will. I can't wait to see his face. Thank you so much for doing this for me and for my family. You do well to keep an eye out for more spots to dive.
A diver of your caliber is certain to find all sorts of things down there. Thank you again. Ennyi? And I do hope you keep diving. Na. You certainly have a knack for finding treasure. Ha ezt tudom, hogy így áll hozzánk, akkor parasztok leszünk. Nem, amúgy, akkor se lehetünk volna parasztok. Nagyon szívesen lennék paraszt, de nem leszünk azok. Na, figyeljetek, srácok. Nem tudom, hogy hol kell beállítani. Ugye megkeresem. Nem tudom. Ez pedig faceware kéne, hogy legyen. Hogy ez most egy quest item lett amúgy? Nem tudom eldönt. Jaj, hát biztos, hogy challenge. Uti biztos, hogy challenge. Nem challenge, hát akkor nem tudom. Tehát, hogy kapta egy maszkot. Egy sellő maszkot, de nem tudom, hogy hova kaptam. Nem tudom. Ja, a Fly Mount az majd jó lesz. Egyébként a 40-es szint a max. Tehát 1/4-ét már értük a játéknak. Nem csak kinézetként kaptad meg? Nagyon jogos, Predrog. Nagyon jogos. Nagyon jogos. Jogi, így van. Wow! Hát, hogyha csaj karakter lennék, akkor azt mondom, hogy de jó. Így meg olyan, hogy így plusz egy kinézet. Rebellió. Na, ez mondjuk elég menőn néz ki, ez a markolat. Na, mi? Még egy quest? Milyen érdekes. Itt van Árni. Árni, minden rendben? Majdnem meghalt, és az üzlete is tönkrement. Ranrock és a hozzá hűségesei nem kímélnek senkit. Ranrock has no patience for goblins who won't join him. While I too would like to see goblin kind treated by wizards as equals, bloodshed is not the answer. When I said as much, they turned on me. Mit tud ez a game, hogy minden streamer ezt tolja? Megjelent. Tehát akkor te festő vagy? Are you a painter? I am. It's my calling, though most would think it an unusual path for a goblin. Most of my family work in metal or associated with Gringotts. I'd wager my finest brush that Ranrock's like családjából sokan any of my work, and it'll be tossed aside for fémmel dolgoznak, vagy a bankban. When I'll be able to paint again. Has Ranrock's lot ever attacked you like this before? They've been taunting and threatening me for a while now, but they've always believed that violence is the only way to get what they want. Things have taken a much darker turn of late. Ranrock is getting more powerful, and his loyalists know it. They feel untouchable. Ranrock assumed that all goblins would agree to follow him, but he was wrong. Many of us would like a diplomatic end to the discord with wizard kind. Ki mondta? Discord. I'm sorry this happened to you. I shall certainly keep an eye out for your cards. That is very kind of you, but I think they took them to their camp southwest of here, just past some ruins. Too dangerous to try and retrieve them. I did enchant azt mondja, hogy Harry Potter világ és nem nagyon volt játék ebben egy ideje már, hanem hogy nem is nagyon volt úgy igazán jó Harry Potter játék. Bár megmondom őszintén, nem játszottam a korábbi Harry Potter gémekkel, de hát ha valami Harry Potter játék, akkor talán ez nevezhető annak úgy igazán. De kár... Jó. Csinálnunk kell, srácok, tovább a főquestet, mert mondom, még mindig nagyon frusztráló, hogy nincsen alohomóránk. It is good to see you, my friend. Szia! Ugandai barát! Hello, Natty. How are you? I'm well, thank you. I was there.
Láttam, hogy mi történt a három seprűben, és aggódtam, érted? Mindenki milyen nem mondhatom el, ne haragudj. I've never met Rookwood or Harlow. Perhaps they mistook me for another student. Így van, nem árulunk el semmit. A bit odd. The two of them pursuing a Hogwarts student so intently. Hát most értitek? Miért keverjem őket is bajba? Hogyha esetleg elmondok nekik infókat, akkor később őket is felhasználják ellenem. Everyone has been talking about you defending Hogsmeade from that troll attack. And I shall never forget watching Serona stand up to Rookwood and Harlow in the Three Broomsticks. Both of you have inspired me to take a stand of my own. What sort of stand? Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibililand. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. Hát figyelj, Robin, mivel megjelent PC-re, elkészítetik hozzá a magyarítást. Igazából nem szalad sehova ez a játék, úgyhogy szerintem egy rövid időn belül úgy is lesz hozzá. Good. Rookwood and Harlow are a dangerous pair, and you should know that Rookwood is in league with Ranrock. I had heard they were seen in Hogsmeade together. All the more reason they must be stopped. Rumor has it that Theophilus Harlow runs Rookwood's day-to-day operations, taking him down with Rookwood's entire enterprise. That may be true, but shouldn't Officer Singer handle someone like Harlow? I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. Na, Officer Zingernek kell bizonyítékokat gyűjtenünk. Find out precisely what Harlow is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember, I am here if you need me. Thank you, Natty. Köszi, nagy. I beg your pardon. How dare you threaten me? What's going on here? Segíts az idegennek. Sötét varázsló. Úristen. No idea who it is you think I might have seen. I've been busy with my research. I do not have time to... Victor Rookwood don't give a doxy's nip back your time. Oi! Speak of the devil. Mr. Rookwood would like a word with you. Students, you can't be serious. Enough out of you. Leave her alone. Stupefy! Még? De jól megcsinálták! Láttátok, hogy érkezett meg? Mint a halálfaló. Ashwinder Duelist. Ezt dodge-olni kellett volna. Nyomnom kell a dodge-olást. Hol vagy? What on earth just happened? I've never been accosted in such a manner, and so close to Hogwarts. De jó volt. Ez nagyon király volt, srácok. Lumos. Incendio. Levioso. Igen, az ott be van rakva.
Láthatatlanság valószínűleg nem segít. Aha. Szerintem még nincs olyan képességünk, ami ezen segítene. Halál, fa, ló, így van, Daró, nagyon jól leírtad, emocsikkal. You're right. I am, thanks in no small part to your excellent defensive Nagyon skills. tökéletesek voltak a védelmi képességeid. Ashwinders were ready to dispatch me to get to you. Ashwinders? Victor Rookwood's thieves and extortionists. His little Ó, cronies. ez Rookwood They seemed emberei. quite keen on you. It's a long story, but thank you for your help. Well, you've avoided them for the moment. Priya warned me things were getting dangerous. Best get moving on my research before they return. Ki ez a You Priya? mentioned someone named Priya. Yes, my wife. She's the one who piqued my interest in Merlin. Gave me a book when we were students at Hogwarts. Typical hard-working Hufflepuff. Brilliant potioneer. Has her own shop in Nocturne Alley. She's a travelling vendor. Hears what's going on in the Highlands before I do. You're a researcher. Nora Treadwell at your service. Historian and archaeologist specializing in Merlin's work and life. Tehát ők Merlin életére és munkájára specializálódtak, ők olyan archeológusok. Merlin? Of the legend of King Arthur? The very same. Merlin attended Hogwarts, you know, and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago. Fixtures? These vine-covered pillars, dozens of them, all around the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for Merlin. his fellow Slytherins. He was terribly fond of puzzles and enigmas. Hát szóval, hogy ezek Merlinnek a próbái szerintem, amiket itt láttunk. I can see why you're so interested in Merlin. I'd be keen to know more about the Így van, trials. akarunk még többet megtudni a I'll let you in próbákról. on a little secret. No one has yet managed to figure out how they work. But I believe I have just unlocked a crucial clue. I suspect that Mallowsweet is an important component in getting the trials to work. Mallowsweet? Versatile herb. Merlin repeatedly mentioned it in his writings. I had just arrived to test my theory when I was so rudely interrupted. You see, each swirl in Merlin's writing has a symbol in the center. That started me thinking, what if... The Mallowsweet is meant to be placed at the center of the symbols. Precisely. Would you care to do the honors? We can see what comes of our little hypothesis. I brought a trunk chock full of Mallowsweet with me. It's just over there by my tent. Na. Mallowsweet, igen. Yes, take Revelio. them, even if you already have some. Jó, I have the Mallowsweet. igen. Now, notice the vines on these pillars here, as well as a stone swell on the ground. Each trial has these features. Place the Mallowsweet on the swell, and we'll see what happens. My word! Did you see that? Láttam. Disappeared. What should I do now? This is uncharted territory. I am curious about these pyres. Revelio. Lumos. Na. Incendio. The flames make the pyre sink. De jó.
Gyorsan kell csinálni, aha. 1, 2. Hol lehet a többi? 1, 2, 3. Na hát akkor csináljuk. Incendio. Ha ez most ray tracing nélkül van, igen. What a day. I can hardly believe it. Wow. I take it we can call that a success? We can indeed. However, I now Azt have hittem, hogy majd 4 lesz, mert 4 pöttyöt láttam. work. I must review my notes. I may have missed something. Are all of the trials like this one? Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet, which you can find in Hogsmeade should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And do be careful out here. Now, I've got what I needed. I shall return to the safety of my notes and books. Ez tök király volt. Na és Merlin próbái növelik a gear kapacitásunkat. Tehát elvileg akkor most már még több ruhát tudunk magunkkal vinni. Nem történt semmi. Hát így nem fogunk kinézni, csak mondom. Tehát ez kemény, de nem fogunk így kinézni. Na, questek. Hogy állunk ezzel? Csak 3 sikeres dodge-olás volt? Aha, hát igen, ezt akkor még jobban kell gyakorolni. Ez egy mellékküldetés. Appearances a reward. Revelio. Greetings, young Slytherin. Scrope Hoppá, knows about the old Scrope. book you found for Professor Fig. Scrope can help you. And you can help Scrope. Get to the courtyard past the pendulum. If you don't know it, you'll see it easy enough. And don't tell anyone what you're up to. Especially Professor Black. Black professzornak erről nem szabad beszélni. Tetszik, ahogy egyébként így előkapja a térképet. Jól néz ki. Ide jövünk. Ho-ho. Revelio. Incendio. Accio. Ez az a hely egyébként, ahol ugye Harryék kijönnek, és akkor itt, ha lenézünk, akkor ott van Hagridnak a kunyhója. Wow. Ugye ezen jönnek végig. Tök jó. És ezt be tudjuk járni. Jó zsír. Volt egy bagoly mellettünk. Hát ott
Hát nem a gondok lakik, hanem a nem tudom én, hogy nem tudom, hogy hívják. Kicsoda. A 4 bestia kútja. Garden Keeper, vagy nem tudom. A kertész lakik ott, nem tudom, hogy hívják. Valami... Nem Housekeeper, hanem a másik. Vadőr. Az. A vadőr. Igen. De vele még nem találkoztunk. Scrope tud arról a könyvről, amit találtunk. És nem hiszi, hogy a szabadba beszélhetnénk erről, úgyhogy hagyott egy másik jegyzetet. Jó. Across the bridge among the circle of rocks. Ne beszélj erről senkinek. Na tehát... Revelio. Tessék. Ja, akkor már értem, hogy miért vannak itt ezek a ládák. Ezért. Már majdnem ott, tartsatok felé, lefelé a kőkörtől, és akkor nézzünk valamelyikbe bele. Jó. Broken Hearted, szegény, segíts, szegény, törött, mi az? Nem is tudom, hogy ez ha magyarban hogy fordítják. I think I know just the place. Ezeket leküld minket a küldetés, hihetetlen. Amúgy észrevettétek, hogy közben este lett? És hogy milyen jól néz ki még így is minden? Megtört szívű, megszakadt szívű, igen. Revelio. Nyomok egy rebelliót, azt látom, hogy ott van. Bam! Tök jó. Ja. Water's Edge, Broken Docks. Water's Edge? This better not be a trick. Ott már voltunk. Amúgy most már kéne a Lumos. Lumos. Azt. Nagyon jó ez a hang, amikor lumoszozunk. De jól néz ki. Nagyon jó a modellje. Az Unreal Engine 4, hogyha jól tudom. A Black-eket szolgálja. What's this all about? Your notes mentioned the book I found in the restricted section. A Scrope az siport lehet? Meg kell néznem. Hogy hívják siport angolul, srácok? Creature. Akkor ez már másik. Tehát akkor Creature az már Scrope-nak az utódja. Vagy lehet, hogy több manójuk volt? Lehet, hogy több manójuk volt. De Scrope a Black háznak hogy hívják, a házi manója. Mint ahogy Sipor is. Na, azt mondja, hogy... mibe tudnék segíteni nekem? Scrope is grateful. Scrope's late mistress, Apollonia Black, may she rest in peace, was a student at Hogwarts over 50 years ago. Before she died, she spoke with passion of pages ripped from a book.
Scrope suspects she took them to her private grotto. She was delirious at the end, poor thing. Mistook belladonna for elderberries. Scrope tried to warn her. I'm sorry to hear that. But how do you benefit if I find the pages? Scrope believes that a treasured black family ring is also in the grotto. Scrope wishes to give it to the headmaster. Apollonia forbade Scrope from entering the grotto long ago. A Black családi gyűrűt szeretné Scrope megszerezni. Dare ask a student for help. But when Scrope learned you were looking for those pages, Scrope thought you might also find the ring. Szóval tudja, hogy mi megkeresnénk azt a hiányzó lapot, és abban is biztos, hogy a Blackek családi gyűrűje ott van. Úgyhogy ezért segít nekünk. Mi történt a füleddel? The Blacks have a tradition of decapitating their house elves when their service is no longer required. One day, dear Apollonia was understandably frustrated with Scrope and got a bit too eager with a cleaver. Szegény. Scrope was able to convince Apollonia the sweet girl levágta a of his value and fülét. now views this small injury as a reminder of her good heart. Szegény házi manó. Tell me more about this treasure. Mesélj egy gyűrűről. It's adorned with the Black family crest. The headmaster would be pleased with Scrope for returning it. Úgyse fogja megbecsülni a headmaster, tehát hogy most így megszerzi neki a gyűrűt. Annyit mond neki majd, hogy kösz. How did you know that I'd found a book and that it's missing pages? Scrope and the other Semmibe nézik szegény házi manót. Scrope hears and sees many things in the castle. Scrope knows how to keep secrets. No. Nem árul minket el. Scrope is relieved. Scrope hoped the young Slytherin would be willing to help. Take this toast to the grotto just down the coast and place it on the pedestal there. Good luck. Köszi. Köszi, Scrope. Scrope will wait right here for you. Best of luck finding your pages and the ring. Mi várod a 10-ét? Jó játékot majd, Anika, hozzá. Lumos. Lumos. Revelio. Protego. Az igen. Hoppá. Tehát a támadást kell kikerülnöm. Erről szól az egyik challenge-ünk, srácok. Úgyhogy most ezt megcsináljuk. Persze lehet, hogy különféle ellenfelekre szól, nem egyre specifikusan. És sikerült! Na, és akkor most nyomjunk egy párit. Aha. Dug Bog. És kidobta a nyelvét. Revelio. És oda még jelez egy enemit, amúgy. Ott van még egy Dug Bog. Jó, nem csak egy van. Incendio. Accio. Protego. Incendio. Ez egy kicsit rossz helyre ment.
Ó, basszus, az van. Nyomtuk a párit. Szóval őket amúgy ki is lehetett volna kerülni, de a challenge miatt csinálni akartam. Viszont benne, hogy sikerült haladnunk a challenge-el. Gyors meglesem. Ó, sikerült! Meglett, srácok. Lumos. Varázs. Wow! Micsoda krakent rajzoltak oda. Why would I need a piece of toast? Szóval... I suppose that's where it goes. Így van, ide kell tenni. Tehát a kraken megeszi a kenyeret? Lumos. Elképesztő. Revelio. Ott van Apollonia Blacknek a jegyzete, vagy mi az naplója. Could it be? A visitor? Richard Jack Draw. Ez olyasmi, mint a félig fej nélküli, csak ennek teljesen levágták a fejét. Just like you, about a century ago. How in the world did you find this place? A house elf named Scrope sent me. Said I might find a black family ring here. Ah. Sorry to say, I sold the ring Eladta a gyűrűt már régen. Poor Scrope. Still holds a candle for Apollonia, I reckon. Can't say I blame him. I stole all these treasures just to impress her. Alas, 'twas to no avail. I thought a secret map I pilfered from Peeves would pique her interest. But she simply rolled her eyes. What would I want with yellowed old pages? Na, Hogwarts-al. Bizniszált. I'd like to have megkaphatom those pages if you őket. don't mind. They're not here. I thought if Apollonia wasn't interested in the map on the pages, perhaps it would lead to something that would intrigue her. So, I followed the map to what I can only describe as an enchanted cave of some kind. And you see what happened next. Here's an idea. Why don't you meet me at the edge of the Forbidden Forest? Miért nem találkozunk a Forbidden Forest szélén? Nagyon jól hangzik. Miért éppen kenyér? The toast to get in here. Oh, that was Apollonia's idea. Seems some squids love toast. They should have taught Ja, you that. tintahal, értem. Az majdnem kraken. Hogy veszítetted? Tehát akkor ebbe a barlangba vesztette el a fejét? I was having a look around when I suddenly sensed a refreshing breeze. After that, I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, if you do visit the cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. Hogyan sikerült lopnod Hogwarts-tól? Steal from Peeves, a poltergeist. I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armor, whatever's sure to cause the most chaos. He dropped them after a particularly aggressive romp through the library. Tehát ez a Richie nevű srác le akarta nyűgözni Apolloniát. The only way for me to get those pages. I'll meet you at the forest. I'm sure the pages are still tucked in my waistcoat.
If you don't mind the sight of a, well, my decapitated skeleton, they're yours for the taking. Jó, reveliozzuk meg itt a dolgokat. Híd, gyertyák, fény, izé. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Hát híd, gyertyák, fény. Ez a max sebesség, srácok. Mindjárt ott vagyunk. Hello, Scrope. Hát belőle nem sok látszódik. Apollonia's grotto. The toast was the key. I met a ghost there, Richard Jackdaw, who's agreed to lead me to the pages I've been looking for. That boy was never good enough for Apollonia. Sose volt elég jó Apolloniához az a fiú. Black family ring. I'm sorry to say that Jackdaw sold it long ago. Sad news indeed. Scrope shall need to think of another way to impress the headmaster. Well, Scrope takes some consolation in knowing that the young Slytherin found what they needed. I did. Thank you again, Scrope. You're a credit to House Elves. Scrope's Last Hope, az volt a küldinek a neve. Ja, itt a kocka, ugye ezt csináltuk. Meg kell tanulnunk a Disarming Charmot. Incendio. Accio. Levioso. Lumos. Accio. Hát... Ez lehet, hogy felejtős most még. Javítani tudunk rajta, meg húzni. Ennyi. Hát... Ez úgy néz ki, hogy ennyi. Ezzel felsültünk. Na, szóval, mielőtt még tovább tudnánk haladni a questtel, ugye meg kell csinálni azt a kapitulátust. Csak... azt meg is fogjuk tudni. Pont jó, hogy felkészültem. Nem, azt nem ehhez írtam. Ez egy Merlin trial, és ezt nem ahhoz írtam, amit én most épp próbáltam csinálni. Azt a főküldihez írtam. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented flu powder.
Na. Lehet haladni az időben, hogyha a mapra megyünk. És nyomok a várakozás, de jó. During the day. Ja, hát akkor azért mondta. Persze. Montázs videó hogy hívják volna, a tanulásból. I hope you were able to take care of everything I had asked you to do. Professor, I completed all of your most recent assignments. Well done. Bizony, Then you're ready to gyakoroltunk. learn Expelliarmus. Pay close attention. The disarming charm may often be all you need to defeat the most powerful dark witches and wizards you might encounter. Spellcasting requires a focused mind and a steady wand. Kapitolátus. The dummy is here if you wish to stay and practice. Persze. Ott van a kapitolátus, azt mondja, hogy berakjuk. Hoppá. You seem to have the right end of the stick, but keep practicing. Expelliarmus may save your life one day. Expelliarmus. Na nézzük csak meg még egyszer. Szia. Elég creepy ez a training dummy amúgy. Still at it, I see. Na jó. Most már tovább mehetünk. Na. Tiltott rengeteg. Oda megyünk most. Handy resource indeed, your field guide. I'm most pleased to be included. Forbidden Forest, ne menj arra. Veszélyes. A mágiaügyi minisztérium írta oda. Vigyázzat, Kente urak. Tudjátok, mi jut erről eszembe? Hogy kéne ilyen láthatatlanná tevő bűváj. Mondom ez. Ah. Hogwarts is very lucky they've got protection charms, if you ask me. I swear, none of you would have a head left on your shoulders if you didn't have me keeping you in check. Hello mindenki, R6 dropok kérdőjel. Ez mit jelent? Nem értem, ne haragudjatok. Olyan, mintha csak szavakat írnátok néha a chatre, és nem értem, hogy mit akartok. Szóval nem igazán értem, hogy most ez mit jelent. Hát most épp egy Hogwarts Legacy játéka játszik Yeahunter, miért lenne R6 drop? Ja, azt hittem, hogy ezt tőlem kérdezed. Here I am, as good as my word. Ott van. Szellemünk. Jó, ez az új Siege patch, varázslás meg ilyen. Hát igen. We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you.
It took the cunning of a Slytherin to track down these pages. Well said. Now where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open. Hogwarts Legacy dropok este lesznek, ha minden igaz. Intramuros. I think it's Latin or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Mehetünk persze. Aside from the bird bath, anything else I should look Szia, for? kizó, szevasztok, srácok. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. Stone Bridge. Thank you. És hol vannak a gyertyákok? Revelio. Revelio. Csináljuk a questet, jó? Surprising how much of this is rather unfortunately Ajjaj. Itt azt írják, hogy nincs pókember. Ne lépj be, nincs pókember, ezt írják. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Azt nagy baj. Stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Hello. And you. Is that incendiary or Greek? Hú, de beindult a muzsika. Öt órakor kezdődik? Ó, köszi szépen, srácok. Meghöljük. Szia! Mi ez? Még több pop? Van-e nehézségi szint a játékban? Van! Utolsó előtt én nyomom. De kielégítő. Szerintetek is jobb lett volna itt lopakodva elmenni? Szerintem is amúgy. De hát mi elég kemények vagyunk.
Revelio. Revelio. Ott vannak a kentaurék. Írsz ki őket nyugodtan, Hagrid úgyis telepít. Látom, menekültek, de semmi gond. Jön Yeahunter. Menekültek? Tessék. Azt hiszem, nem így kell velük barátkozni. Igen, ez a tiéd a rengeteg. Lumos. Jaj, de aranyos! Amúgy tényleg mentsünk már egyet, mert nem tudom, hogy működik itt az automata mentés. Ilyen aranyos lények mellé hogy lehet iskolát telepíteni? Hát, mert ezek aranyos lények. Revelio. Lumos. Wow! Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. Ez olyan plac, mint ahol Harry megidézi a patronus, nem? Revelio. Lumos. Ahol Harry segít Harrynek. There it is. Na, itt halt meg Jackdaw. Revelio. Lumos. Incendio. Accio. Levioso. Ja, el kell suttogni a jelszót. Intravénás. Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. I shall avenge you. Accio. Incendio. Levioso. Stupid. Incendio. No risk those loyalists will report back to Ranrock now. Let's see where Jackdaw has led me. Revelio. Hogy tetszik a game? Nagyon zsírkizó. Nagyon jó. Incendio. Én is így gondoltam. Ilyen placok is lesznek. Hát ő meg U meg A meg E.
Pénz. Rebellió. Pedig oda lenéztem volna. Na. Igen, ez biztos, hogy az ajtónyitásba segít, de vajon... Hogy? Ja, elég gyorsnak kell lenni, értem. Impressive. That must be where all this leads. Someone didn't want casual visitors down here. Na várjunk. Casual visitors. Láttam menemiket. I wonder if any of my spells come through this. No, no. Stupefy. Stupefy. Jó, jó. Te mit akarsz? Szerencsére ezek 12-es elemik. Revelio. Stream után szeretnéd, hogy megtanítsalak számítózni? Te csak már ilyen szépen kérted. El onnan! El onnan! Incendio. Stupefy. Protego. Incendio. Revelio. Rebellió. Ott van Frodo. Megtaláltuk Frodót. Szevasz, cikádó. Nem mondom el még egyszer, VSD-vel irányítod a karaktert. Mízók láttál? Nincs itt shit láttál. Miért köszöntem Kláténak? Az a helyzet, túl sok volt a gomba. Túl sok a C betűs a chaten. Connor, te nem akarod átírni magad inkább K-val? Nincs itt, majd itt lesz. Amúgy igen, egyszer itt lesz, így van. Nagyon kapják, srácok. Úristen, egy újabb puzzle. Na. Gastronomist, ez nem hangzik jól. A Castro nem. Ja, azt mondod, nap elején köszönni az összes követőnek, és akkor... Easy? GG easy?
De jók a fények, srácok. Pókok. Remélem most visszafele megyünk. Wow! Rebellió. Pénz. Basszus, ott hagytunk egy ládát. Már azt se tudom, hogy hol vagyok. Na, mondom, mit kell csinálni. Tessék. Figyelj! Wow! Amúgy elég király, nem? Rebellió! Hoppá. Azért mondta, hogy ez ilyen közelarci képesség. És távolra nyomtam el. Rebellió! Ó! Én azt látom, hogy oda be kell menni. Még ég. Hello. Incendio. Oh. Not a headless skeleton. Az ott nem néz ki jól. But I may as well help myself a bit. Incendio. Fúj. Azt nem tudjuk arrébb húzni sajnos, de azért nyomom. Jup, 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 jup. Szerintem tudják. Jönnek, még vannak. Incendio. Rebellion. Rebellió. Hát jó sok pók karmot szedünk össze egyébként. Mi? A kék leng nem árt a pókhálónak? Jó. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? Accio. Incendio. Revelio. Nem tudom. Ott valami világít, de nem vágom, hogy most mit akar a játék. Srácok.
Lehet, hogy valamit nem elpusztítani kell? Lehet, hogy javítani, azt mondod? Hát nagyon integettünk. Kapitulátusunk van amúgy még. Amúgy a levél rózsa helyett jöhetne a kapitulátus. Lehet, hogy ide majd később kell jönni, nem? Incendio. Reparo. Nem vágom. Ezt tehát most nem vágom. Ja, amúgy nagyon dinamikus a harc. Rebellió, ezt nem lootoltuk még. Ja, akkor erre nem is jöttünk végre. Na nézzük csak. Revelio. Accio. Ja, úgy nézett ki, mint amit meg kell javítani, igen. De nem engedtem. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. Revelio. Mhm. I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me. Jól néz amúgy ki. Where could he be? Hát itt lent lehet harcolni. Revelio. Na, ez király volt. Loot miatt jól jött. Amúgy nagyon szép a barlang. Na, pókok. Incendio. Accio. Expelliarmus. Jaj, basszus. Incendio. Expelliarmus. Accio. Ó, és egy még nagyobb pók. Potato. Stupefy. Accio. Incendio. Expelliarmus. Jó, azt dodge-olni kellett volna. Expelliarmus. Potato. Stupefy.
Farewell, monster. I can only imagine how these spiders have multiplied since Jackdaw came this way. Azt mondom, hogy nagyon szereti a pókokat? Na, akkor keressünk még ilyen helyeket. Azt hittem, hogy Madar is szereti a pókokat. Lehet összekevertem őket. Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. I need to look around for the symbol. Revelio. Aha. Akkor 3 van. Köszönöm, hogy itt megyek haza és meg is veszem a játékot. Wow! Jól van, Darvidor, jó szórakozás hozzá, és örülök, hogy téged is lenyűgözött ez a game. Must be getting closer to Jackdaw's remains and those pages. We meet again, Richard Jackdaw. Ott van. Thank you for keeping these pages safe all these Eddig jutott el Jackdaw. Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? Jé, harcolni fogunk. Na, az van. Megállunk egy kicsit és berakunk valami lebegtetőt, mit szóltak. Az van. Wow! De jól mennek a quest, ment a kombók. Már alig várom, hogy több varázslatunk legyen. Na hát őt nem nagyon lehet rángatni. Hoppá. Jó. Végre az első igazi fightunk, srácok! Wow! That's unnerving. What's happening? Wow! Hát mennyire király volt már ez a fight rendszer? Azt a rohadt. Azt a rohadt, srácok. Azt a rohadt.
Revelio. Oh no, the room's starting to flood. How am I being protected? What sort of magic is this? Azt a rohadt srácok! Jesus! I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. What is this place? Revelio. Wow! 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 Hoppácska! És van egy kép róluk. It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. Nem gondolta, hogy valami ilyen fiatal when you started at Hogwarts. fog itt You've állni. paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. De durva. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. Sajnálatos, hogy nincs nálam a We könyv. must pause our conversation until you return Vissza kell ide with the hoznom book. a könyvet. Tök jó. Na. Are you a The seer? statues and carvings in the house on the cliffside, those are of you. Are you a seer? I am. Did you know that I would be here? I cannot say more at present, except to say that your presence here Mi az a seer does not pontosan? entirely surprise me. Miért hívják ezt a helyet map chambernek? Sir. Why is this room called the map chamber? I assure you that all will be clear once the book has been placed on the pedestal. Minden világos lesz, hogyha letesszük majd a könyvet. Mit jelentett az a seer? Retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. Your connection to ancient magic has unlocked the talents. Ó. 5-ös szinttől kezdve kapunk egy talentpontot, tehát nekem már 8 van. Lehet erősíteni a képességeket, a combat power-eket, a lopakodást, és döntsünk okosan, csak egyszer lehet ezeket elosztani. És ahogy látom, ide kell visszajönni ahhoz, hogy talentpontokat tudjunk elosztani. Wow. Na, például a spelleknél olyan van, hogy ha kasztolok egy Incendiót, akkor Ring of Flame is kasztolódik, azt a rohadt. Az akció többet is húz magam közel hozzám. A levitálás is szintén. A szíra látnak. Ó, köszönöm szépen. Aha. Elkasztolok valakire egy tüzes labdát, és a tüzes labda másokra is elpattog.
Depulso. Aha. Difindo. Hát nincsen még Difindónk. Bombarda. Descendo. És mi jött a végén? Transformation Mastery. Robbanó cuccát tudom átalakítani az embereket. Wow. Stunning Curse. Stop fej. Ennek van valami magyar verzió ennek? A Stupefinek? Stupefinek? Ezt akkor nyomjuk, amikor ez a pairing lesz. Curse tesszük az enemire, aki sikeresen parizünk, és akire rámegy a curse, arra több damot nyomunk. A kapitulátusszal is curse-t rakunk az enemire. Damage-elünk, tehát ha a curse enemit támadunk, curse-ölt enemit támadunk, akkor azt is támadjuk, akit éppen nem támadunk. Tehát valakit támadunk, aki curse-ölve van, és aki körülötte még szintúgy curse-ölt, azt is támadjuk. Stupor? Aha, ez akkor valószínűleg a stupor lesz. Flippendo. Tovább maradt körzölve valaki. Wow. Amúgy ez a körzölés elég király. Na hát a Perryre már is rámegyünk. Kapitulátus is. Ez amúgy tetszik, mert a perizés az tök király. Megnézzük ezeket a core izét. Az Ancient Magic Throw-val az eldobott fegyvereket is el tudjuk kapni. Ja, azt nem tudtam, hogy azt is magyarították. A new spell set is added. Na, ez lesz az. Ó, te jó ég. Végre, hát ezt ki kell raknunk, srácok. Ezt nem tudtam, hogy így fogják megoldani, de lehet váltogatni. Hú, ez is kellett. Ez nagyon kellett. Sőt lehet harmadik is. Lehet, hogy most még nem kell, de kirakom, srácok. Oké, és akkor lehet így váltogatni. Király. Király. Hogy micsoda? Na, ettől nagyon szép lesz a kombatunk, srácok. Az biztos. A sikeres blokkolás hozzájárul az Ancient Magic méterhez. Hogyne kéne. A basic kasztolás hatása lesz a spellek CD-re. 16-os szinttől új spellset. A range-ét a leveliónak növeli, az amúgy majd kelleni fog. Milyen eddig a játék? Jóféle srácok. Stealth. Tudni fogunk sprintelni közben, aha. Hát ezt nem tudom. A szükség szobáját még nem is tartunk ott, ugye?
De jól néz ki az Edurus Potion, sérthetetlen leszek tőle. De jól néz ki. A gyújtó képességre teszünk meg erre az akcióra. És akkor még innen valamire kéne. Kapitulátusos is kapja. Jó, legyen ez a dodge. Ez nagyon szép látványos lesz. Nagyon jó a game, srácok. Gyerek nemrég érkezett, de már elmehet tanárnak. Na most ez baj, istok, most ez baj. Hőja! Na, hova kerülünk? I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? Revelio. Jó, map chamber-ös. Én nagyon kivételes vagyok. Hogy kell vajon Van GPS-ünk, hogy arra kell menni, igen. Ó, és akkor így lehet váltani, aha. Aha, már értem. Jó. Na, akkor most el lehet rendezni legalább jól a dolgokat. Tehát. Mehet ide. A láthatatlanság. Oda a pilács. Oda pedig a repáró. Megyünk jobbra. És akkor mehet a kapitulátus. Oda ez. Hát és így valahogy. Hogy is volt? Az ott volt, az meg ott, jó. Yes. Ja, ez egy nagyon jó varázsvilágban játszódó játék. Ja. Szia Zsoldos Pitál. Lumos. Itt mindenkinek, skacok. I'm back at Hogwarts. A Roxford alatt van. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Roxford alatt van a térképes szoba. Még hozzá. Hol lehet vajon itt? Az Astronomy Tower alatt van. Hogy eltűnt? Revelio. Ne. Majd eldobjuk a leggagyibbat, és akkor megyünk a vendorhoz. 90-be kerül, az meg 60-ba. Melyik lehet a leggagyibb? Hát ez például upgrade. 60. Aha. Lehet, hogy ez.
Hoho, még egy upgrade. Jó, dobjuk ki. Dobjuk ki. Hát ennél csak jobbat szerzünk. Depulso. A lökő varázslatot meg kell tanulnunk. De én az alohomórát akarom. Hát attól nyílnak meg a dolgok. Az igen. Egy alvó sárkány. Sose piszkáld az alvó sárkányt. That life is behind me, I promise. Let us keep our heads about this. No, I'm truly sorry. I didn't mean. Revelio. Urn of Ashes. Nem kellett volna kikezdeni a magyar mennydörgővel. Úristen, beleírták, hogy magyar, tehát akkor ez egy magyar játék. Most épp azt akarom felfedezni, hogy hol lehetünk. Revelio. Na hát, ezért jöttünk, igen. Goblin artifakt. A Goblin lázadás 1612-ben. Level 1-es ezártság, persze. Aha. Jó. Igen. Azt mondja, hogy Focus Potion. Használjunk Maxima és Edurus Potion-t egyszerre. És akkor úgy lesz meg a Depulso. Depulso. Na. Go to Flying Class. Ó, igen. Ó, igen. Ja, srácok, jó helyen járunk. Gondoltátok volna? Teljesen véletlenül jó helyen járunk. Bár mondjuk, mi lenne, ha napközben csinálnánk ezt? Who do you think will fall from their broom first? Igazatok van, srácok. Abszolút igazatok van. Először eladjuk a dolgokat. Ez nagyon fontos. Nagyon fontos eladni a dolgokat. Sometimes it seems all roads lead to Hogsmeade. Úristen, nagyon izgultok ti is, srácok. Még 10 perc és Twitch droppok, elképesztő. Ready for a little change in fashion, are we? Plenty Ja. to choose from here, so Szóval meg kell nézni az upgrade-eket. Konkrétan esések, Twitch-es esések lesznek hamarosan a játékkal kapcsolatban. Aha, tehát hogy az én legendásom az olyan, mint a 13-as, meg a 12-es 26-os. Felülsz, hát nehogy essél, ugye azért is kell ilyen.
28-as defense, jó. Szevasz, Kiyoshi-sama Mizu is. Nagyon jó. Unidentified item. Vidd el ezt a szükség szobájába, hogy felfed, hogy ez mégis micsoda? Érdekes. Egy ilyen szőnyeget tettünk most a hátamra. Ettől sokkal durvább lett a támadásom. Na, visszaállítottuk közben a kinézetemet. Na. Oda néz. Mondtam én, hogy ez jól néz ki, nem? A markolatja. Rájöttem, hogy lehetek kinyitni a szemes ládát. Kinyitottam egyet, de nem adott lootot, úgyhogy szomorú lettem. Most éppen csináljuk a Big Money-t. Már nem tudom hova tömjem a sok pénzt. Nem állapot. Oké. Ja, ez nagyon vicces, ahogy kinéz. Szerintem jó szeme van a stílushoz. A divathoz. Jó szemem van a divathoz. Szerintem. Hát, szerintem meg... Na mindegy is. Aha, ott is van egy waypoint. Igen, azért van rajta szemüveg, mert jó szeme van. Ez így van. Na, hát ezt is majdnem itt hagytuk. Mi? Na mi ez? Tehát ez egy törött seprű. Selena Wartnabihez tartozott. Na várjál, és vele mi van? Ez az Armor Sir Skaggletorphoz tartozott. Musical Chair Challenge-et nyomatott egy trollal. Ez nem tudom mit jelentetett, de úgy néz ki, hogy a troll fejbe vágta. Tehát, hogy akkor nem járt sikerrel. Mindjárt kezdjük ezt a gyakorlatot, csak itt van egy ilyen. Madame Kogawa. Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. Hello. The goal of today is to remind all of you Emlékszem a repülőtanára. Broomflight is first and foremost a means of transportation. This, I fear, a filmekből nagyon fura sérója volt, az ami így megmaradt belőlem. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. Na, ki az, aki fel tudja állítani a seprűjét? Say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. Up.
Na, ő felállította a seprűjét. Now, your turn. És meg suttog is a botjához. Hát, igen. Ebben is jók vagyunk, srácok. One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. Na, én a Nimbus 1900-at szeretném kérni a patrónusomtól. A patronálomtól. A szponzoromtól. Wow! Nézd milyen, amikor két kézzel fogom. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. Van még. Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? Azt mondja, hogy This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. What a view! wow! Nem figyeltem amúgy a többi gombot, hogy mit kell nézni. Good. I've got this. Remélem lesznek seprűs versenyek. The old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first year. Whoa, our aquatic resident likes to make an appearance once in a while. Jöttek csápos lények. Hoppá! Itt bizony egy ütközés volt egyébként. I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. 1890 körül játszódik ez a game. Am I right in suspecting that a Slytherin like you might be interested in making an escape from class? Nem kerülünk bajba? Hát persze, lógjunk az óráról. Mi baj lehet? Össze akarja mérni a seprűjét az enyémben. Azt mondta, hogy a professzor tíbegelni fog az ablakba. Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Speed burst. Aha. Wow. És ott van az a sárga csík. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. Hát biztos kell egy kis idő. This concludes our tour. Let's hurry back. Szevasz, Viktor, hogy bírom? Jól. Jól. Tetszik nagyon a game.
dismount here. And where have you two been? Gyakoroltunk. Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clopton, I'm disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. Csak a pontjaimat nem. Gumicukorból vannak. As for you, you do well to use better judgment in the future. Ne haragudjon, talán csak gyakoroltam. Chin up. That was some rather good flying. Na, tetszett neki. Ennyi, de nagyon jó volt, láttam. Sorry about that business with Kagawa, but you have to admit those views were worth it. A kérdés, 5 óra van, vannak már Twitch-es esések? Már esnek a droppok? Az itt a kérdés. Meg kell néznem, hogy esnek-e a droppok. Ott vagyok. A droppok engedélyezve, azt írja. Na, tehát akkor hatalmas esések vannak most, srácok, csak mondom. Ja. Nagyon jó. Istog, mert már 6%-nál jár. Konkrétan megtartja magának a droppokat. Nézd meg. Istog. Hát nekünk nem adsz a droppodból? Ne tartsd meg magadnak. Jó. Már jönnek a droppok. Köszi. Fél óránk, de mondom amúgy mi van. Lehet szerezni 7-e és 21-e között, tehát 2 héten keresztül azt mondja, hogy 4 darab droppot, és fél óránként kapjátok a dolgokat. Összesen 2 órát kell nézni streamet, és fél óránként van a droppok. Ja, és ezek ezzel a játékkal kapcsolatosak. Perhaps, but we did get in trouble and Kagawa could hold it against us. Rotten luck, that. I didn't think she'd see us. But it's no matter. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then? If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. Na, hát ő meg gondolom a repülős srác. If I could afford the new Bright Spark broom at Spintwitches, I'd be on it now. Akkor nála lesznek ilyen repülős kihívások ezek szerint. Rájött, hogy kell kinyitni a szemes ládákat? Én is. Azt mondja, hogy... Na tessék, erre vártunk. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. Sebestyén a sötét varázslatok kivédése terem előtt akar velünk találkozni. Jó, mehet. És mi ez a másik? Conjuring Spell és az Evanesco. Confringo. Ivanesco. Mit tudom én amúgy oda? Azaz, az kell.
Véletlenül jöttél rá, hogy kell kinyitni a szemes ládákat? Láttad streamben? Na hát professzor Weasley is szeretne velünk találkozni. Hát ilyen híresek vagyunk, srácok. Vagy hírhettek. Alohomórát akarok amúgy. Nem is ide kellett jönni. Ó, basszus. Jaj, srácok, pillanat. 8-as quest. Aha, de én Sebestyénnel akarok találkozni. Ó, ez pedig itt van. Szia, Dafonesco. Üdv mindenkinek, srácok. Ó, hogy Sebestyén itt akar találkozni, oké. Sebestyén este akart velünk találkozni. Sebastian, it's been a while. It has. Glad you received my owl. Örül, hogy megkaptam a bagját. Valamit akar mutatni? Thank you for what you did in the library. Of course. Scribner tried to give me detention, but I have ways out of these things. Well, you took the fall for me, and that counts for something. Did you find what you were looking for? I did, but something was missing. I'm not sure here is the best place to discuss it. Understood. We can talk more in a moment. Tehát ma már nem lesz Alohomóra? Szomorú leszek, Pedro. This way. This way. Viszont... Új, titkos átjáró? Nagyon jól van álcázva? Az micsoda? Nyomjam meg? Sebestyén, én megnyomom. How did you find this place? My friend, Ominous Gaunt. A Gaunt, aha. We used to play gobstones here all the time. With my sister, Anne. She loved that infernal game. What I wouldn't give to lose to her again. I should tell you, I swore to Ominous I would safeguard this place. So please, keep this between us. He never confides in anyone. But he's trusted me since the day we met. I wouldn't want to jeopardize that. We used to sneak in here almost daily. We've never been caught. Ez a szükségszobája. I know Ominous. Met him in our common room. I've noticed he uses his wand to navigate the castle. He does. No idea how, though. Ominous was born blind, and no spell could reverse it. His wand is almost sentient. Not surprising, I suppose. Ollivander always says, the wand chooses the wizard. Is that how he found this place? No, someone in his family knew about it. The Gaunts are a Gauntok ismerték ezt a helyet. I've never heard anyone else speak of it, and I've certainly never seen anyone else here. Again, mention this to no one, especially Ominous. He has no love lost for his family or their secrets, but this place is special to him. Of course. Ominous spoke to me about his family when we first met. To say that he has no love lost for them is an understatement. Glad you understand. Anyway, nem szabad Ominusnak említeni ezt a helyet. Itt még tiltott varázslatokat is lehet gyakorolni. Like the blasting curse. Blasting curse. Professors say it's not an appropriate spell to teach students. Nevetséges. A proper magical education ought to include all magic. My thoughts exactly. A spell like Confringo is only truly dangerous in untrained hands. Such spells should be properly taught. Csak nem képzett kezekbe veszélyes a sötét varázslat. I'm admittedly partial to more fiery forms of magic, but you should learn it. Meg kéne tanulnom. Biztonságban megtaníthatná nekem. Szia, Six One. Szóval a Digital Deluxe Edition-osok, akik nem konzolosok, akik már akár most is tudnak játszani,
A PC-sek majd csak este 6 vagy 7 órától. You're getting it. Ready to actually try it out? Aha, kipróbálhatjuk. Stick to the targets though. Aha, ott van. Confringo! Hát, szerintem a levitálást azt kivesszük innen. És akkor mehet oda. A levitálást meg oda. Best to keep the Undercroft intact. Have a go at those candelabras. Both have their use. Nice work. How's it feel? It's a tad hot. You'll get used to it. That's it. I think I've got it. Wow. Amúgy nem tudom, most itt a talentekhez hozzáférünk. Nem emlékszem már, hogy itt akkor fejlesztettem el. Aha, fejlesztettük. Ezt még ki se próbáltuk azóta. De menő! Köszi szépen ezt a tiltott varázslatot. We singed our eyebrows. I would have paid to see that. I swore we'd never live it down. To this day, there's something about that spell that's addictive. Már is tanulnám a következőt. Exactly the type of magic I've been Így van, jöhet. There's more where that came from. Been practicing similar spells here for ages. Although, I didn't tell Anne and Ominous about every one. Haven't been here in some time. It's not the same without Anne. I'm sorry about your sister. Ja, a tesójával együtt gyakoroltak itt. Come along. Meet Anne. She could use some cheering up. És akkor itt lakik a Feldcroft, gondolom az a terület, ami itt lehet a Roxford körül. Gondolom ott lehetne találkozni a tesójával. Wow! Mehetsz. Just let me know when and I'll meet you. Oh, she misses Hogwarts. She's been stuck at home with our guardian, Uncle Solomon. Unfortunately, you'll have to meet him too. Well, meeting a new student will be precisely what she needs. I shall look forward to it. Cheers. By the way, what was it you couldn't discuss out in the hall earlier? I'm not sure where to start. You said something was missing from what you found in the library. Might it have something to do with Victor Rookwood? He didn't mistake you for someone else at all in Hogsmeade, did he? Nothing gets past you. I'll tell you what I can. Rookwood and Ranrock are trying to recover something they think I took from a vault in Gringotts. Gringotts? When were you there? Professor Fig and I wound up there after the dragon attack. There was this port key A port key? To Gringotts? Well, it's all a bit convoluted. I'm listening. Nem mondunk el mindent. The book I found in the restricted section was missing some pages. That's about it. Pity. Didn't think you'd disappoint me with so vague an answer. I suppose with both Rookwood and Ranrock after you, a bit more time practicing the blasting curse is in order. Spend as much time here as you'd like. And remember, keep this place between us. Jó. When I head to Megtartom magunknak. Megtartom magunknak ezt a helyet. Sebessén tipikusan az a gyerek, aki egyszer betöltött fegyverrel megy az órán. Jaj, de jó, kaptunk egy szemüveget. Hát nekem most elég volt ennyi pók, amennyit találtunk. Hello, Sebastian. Wait. You there? I can hear you. Oh,
Hello, Ominous. I was just heading to our common room. I've recognized that voice. You're the new Felismert minket. Did you just come from the Undercroft? How did you get in there? Belebotlottunk. Called the Undercroft. Ah, well, I was exploring and then suddenly found myself in a strange passageway. Don't lie to me. No one stumbles upon that room. Sebastian told you, didn't he? You breathe a word about this place to anyone, and not even your precious Professor Fig will be able to help you. My father is friends with the headmaster. Ajaj, az apukádja ismeri az igazgatót. I need to. Trust me, Ominous. I won't say a word. And Sebastian is a good friend. You shouldn't immediately assume the worst of him. I don't need you to tell me about my oldest friend. Thank you very much. Ominous, I just meant... I know what you meant. Sebastian gets himself in enough trouble. He doesn't need your help. Sebastian is going to get an earful about this. Ajaj. Na, Sebastian. Megszívtad. Lebuktunk. Az a helyzet, lebuktunk, srácok. Jó. Szükség szobája. Learn a curse with Sebastian. Aha. Complete the first keeper trial. Na, ezt fogjuk csinálni. Conjuring spell és az Evanesco. Ez jól hangzik, srácok, nem? Na, hadd szóljon. Még van itt valami? Potion craftolás, küldetés, repülés. Perry Pippin-nel kell beszélni. Aha. Össze kéne gyűjteni Cressidának a repülőkönyveket. Kincs is van repülő gyertyákkal, és Lucan Brattleby-vel kéne beszélni az óratoronynál. Aha. Spell kombinációs gyakorlatok. Mehet a főküldetés. Én azt mondom nektek. Hello? Igen. Na és oda föl kell mennünk. Jó, akkor az szerintem jó lesz, nem? Jónak tűnik. Engem tapsolnak. Na, Arthur. Talán én tudnék neki segíteni. Thought you might be interested in joining me for a bit of an adventure. Tetszik a kiejtése. Ó, egy kincses térképet követett. Asked Poppy if she'd be interested as well, but couldn't drag her away from her puff skein. I found 2 maps lying about, both leading to locations around Hogwarts. Care to have a look at one? Vacsora megvoltál? Vacsora. Vacsora. Ebédelni szoktam. A délelőtt és a délutáni stream között. Szóval nagyon jól hangzik ez a térképes dolog. Wonderful. Hogwarts fascinates me. You can keep whatever treasure lies at the end of your map. I'll be satisfied just knowing where it leads. Van ötleted, hogy hol kezdhetnénk? Based on a cursory review of your map, I'd suggest somewhere near Hecat's classroom. Hecat osztálytermek körül kell kezdeni. A kincsvadászatot. Fair enough. Meet me back here if you find anything. Köszi, köszi. Aha, szóval Kágyó, szobor, húzd meg a jelet, és akkor ott van. Jó. Na, de még mielőtt húzogatnánk itt jeleket, srácok,
Azt mondja, hogy quest. Szia, I! Szerinted megéri megvenni a gémet? Mennyire lehet elleni vele hosszú távon? Szia, hosszú távon nem lehet vele elleni, mert csak 30-70 óra content van benne, szóval hosszú távra nem fog lekötni ez a játék. Nem tudom. Hosszú távra. Szerintem a sztori játékok nem hosszú távra szólnak amúgy. Kivéve, hogyha mondjuk egy Witcher-t nézel. Egy Witcher nagyon leköt hosszú távra is. Az mondjuk attól függ, hogy mennyire szereted az ilyen gémeket. Tetszik ez a varázsló világ, amit itt a Harry Potter ad, akkor tetszeni fog ez a game. Hányra számít hosszú táv? Nem tudom. Nem tudom. Hosszú távra nem hiszem, hogy nagyon vannak amúgy story gémek, de lehet, hogy csak félreértelmeztem, hogy miről van szó. Szia, ti, szevasztok, srácok. Hát szerintem Harry Potter fanoknak ez a játék maga a megváltás. Lumos. Revelio. Lumos. De jó. A galaxis van fölöttünk. Ja, mondjuk az sem mindegy, hogy igen, mennyit játszol naponta. Tehát, hogyha 1 órát játszol, akkor az gyakorlatilag majdnem 2,5 hónapnyi szórakozás, így van. Ez úgy néz ki, mint a félig fej nélküli Nick, de amúgy lehet, hogy nem az. A sérója hasonló. Na tessék, még egy ilyet is találtunk. Barnabás, de Barmi. A B-Army. Tehát Barnabás az az arc volt, aki meg akarta tanítani a trollokat balettozni. Ez egy mókás arc, ez a Barmi. Na ezért jöttünk ide, mert itt van ez a hop pont. Ja. Ja. Igen, ezt láttam. Már my dear Saitavati Suchirita írta. A Witcher 3 kb. Az egyetlen sztori játék, amire rá lehet mondani, hogy hosszú távra. Amúgy tuti van még ilyen hosszú game. Most... Na, Stardew. Na például a Stardew is egy nagyon hosszú játék. Mármint ami ilyen story game. Hát, hogyha az a helyzet, hogy ami csak story játék, mert most mondhatnám azt, hogy Diablo. A map mekkora? Hát most így megmutatom neked a mapot, nem tudom mennyit fog mondani. Ekkora. Ekkora. Míg az első, nem tudom hány órába járunk, 8. Az első 8 órába járunk, és eddig jutottunk. Na.
Nézd a streamet, Levik, aztán látni fogod, hogy milyen. Vagy majd a többiek válaszolnak rá. Professor Weasley? Ide csalogattak minket tudni. Somewhere away from prying eyes. A színes a felfedezett, igen. Forgive me, the headmaster stopped me and Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. Ezek szerint ő is tudott a szükségszobájáról. What is this place? Az Undercroft az nem a szükségszobája ezek szerint? Az Undercroft akkor az egy másik hely lenne? I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. Ja, akkor az Undercroft az egy másik hely, srácok. We should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. Perverz hangja van ennek a szükségszobájának? There's no chance I'm clambering over this mess. Mehet a futótőz varázslat. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. Wow! Szevasz, Predrog. Mindjárt meg lesz az első drop? Na jó farmalás, srácok. Now, cast Evanesco on those chairs. Na, Evanesco, hol vagy? Ott van. Evanesco. Jó, és akkor oda tesszük. Hoppá, várjál. Rossz gomb. Most lesz a jó. Wow, ezt én csináltam. És átalakult Moonstone-nál. We shall discuss its uses later. Let's move on. Revelio. Where in Merlin's name is that elf? Is that goodness? My old A régi iskolai táskája. wondered where that had got to. I can't believe it's still here. Maradj csöndbe. Maradj már csöndbe. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Na, most olvashatom? Na, már régóta vár ránk T, ára. Aha, tehát ők találkozni szeretnének. Rebellió. Jó, és Dear me. Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. valakit megcsapta egy tányérral. Mehet Evanesco. Moonstone. Amúgy ide mehetne a Lumos, nem, srác? Mondjuk így is hangulatos. Ó, hát ezt ki kell húzni. Mondd el a hölgy.
Ja, azért kell kihúzni, hogy ráugorjunk. Na mindjárt. Oho, oho. Rustikus garbó. Revelio. Tehát azt ott valahogy ki lehet lootolni. Annyi lenne a trükk, hogy ide felugrunk. Biztosan úgy ilyen 25 gold van abban egyébként. Jó. Hoppá. Ah. You have returned. Ó. Szevasz Balog, bizony nyomatjuk a Mardekárt. Lumos. Na nézzük csak milyen kesztyűt szereztünk. Inventória. Nem, gear. Keverem. Na tessék, egy 88-as offense. Már tesszük is be. És hogy nézett ki? Úgy nézett ki, hogy sehogy. Na, az jöhet. Köszi szépen, srácok, a szegpergetést. Itt vannak valami trétek, majd ezekkel is kéne foglalkozni. De jól néz ki. Ezt megpróbálom megmutatni nektek. Tök jó. Tök jó ez a ruci, nem? Na várjatok, leveszem a sapkát. Ez nem az. Ez tök király. Így van, elegánsba vágtuk magunkat. Revelio. Rebellió. Hope this isn't as precarious as it looks. Revelio. An intruder! Stop them! No, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. Azt mondja, egy behatoló és szétesett szegény. Klonaz, szia! Jól értelmezed, hogy este tudsz majd játszani a Deluxe Edition-nel PC-n, ez így van. Bár általában 6-kor szokott lenni a megjelenés Steam-en, de lehet, hogy ez a game most 7-kor fog megjelenni. Cheeky Ting. Srácok, itt egy WC. Itt meg ilyen élező. Igen, ez a pali egy kicsit szétszórt lett élete végére. Ezek a lampiónok. Lampiónok? Oda is fel lehet menni majd valahogy. De király. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? Revelio. Rebellió. Hát itt telenyomjuk magunkat Moonstone-nal. Was that a golden stitch?
Az egy aranycikesz? Igen, az egy aranycikesz volt. Felkeltél Toby 2 évvel ezt beírod, Raistlin, akkor ki fog érni, hogy mi az a kék izé. Vesiculars. Szóval ott van loot. És én ott hagytam, na várjatok. Na, és akkor ide kell elhoznunk, szerintem. Átjön mondjuk? Nem tudom. Hát átjön. Na. A teszt a Mardekárba sorolt, de amúgy is azt választottam volna. Most eltűnt a ládánk? Eltűnt a ládánk. Mennyivel jobb lenne? Hát nálam nem ezért számít. Meg amúgy tudod befolyásolni, tehát hogyha igazából, hogyha nagyon úgy akarsz játszani, akkor tudsz. Szóval ez mennyire van? Az a gond, hogy ezt még nem tudom, hogy kéne. Na mindegy. Azt minden esetre kihúzzuk. Revelio. Ó, ez nem tudom, mi volt. I hope that house elf can find us in here. Aha. Oda be kell mennünk. Ezt már most látom. Ott van a ütő. Ott van ütő, aha. Szerintem... Azt mondjuk ide kell húzni. Tanultunk egy olyat, hogy... Aha, arra nem hat. Hát végül is arrébb tudjuk ezt rántani. Így van. Hoppá. Hát, itt mi lehet szerintetek a trükk? Amúgy lehet, hogy pont a Leviosa. Ja, szóval az, ami ki van találva alapból, az amúgy tök király. Persze, ki lehet kapcsolni. Oda van írva egyébként Raistlin, tehát hogy úgy kezdi a bot a leírást, hogy
Érdekel, hogy mi az a kék kör, amit a Steamen látsz? Ez az úgynevezett OBI, melyet a Twitch bővítmény segítségével tudsz ki- és bekapcsolni. Én most itt egy kicsit elakadtam, srácok. Van ötletetek, hogy lehetne itt tovább menni? Mármint, hogy tovább tudok menni, viszont azt nem tudom, hogy lehet oda átjutni. Azt nem vágom. Miért volt jó ötlet? Mondjuk... Jó. Akkor jó. Akkor jó. Meg vagyunk. Jöttek gyertyákok. Yikes! Careful! Yikes! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. Itt van Deke. Hello. Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. Másodéves kora óta barátok Deke-kel. Együtt találták meg ezt a szobát. Köszi, cool ez a segítséget. Would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The room of requirement will always be equipped for the seeker's needs. Aranyos amúgy. Tetszik, ahogy ki van dolgozva. Deke is egyébként. Deep-seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the room of hidden things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. Ja, ja. Már a harmadik manu, azt hiszem. De lehet, hogy második. The room can provide you with precisely that. Now, alig várhatod, hogy dobozra mindent átnéz? Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need. Gondoljunk arra, amire szükségünk van. A szoba pedig a többit megcsinálja. Á, nagyon menő állni. Például az a híd, ahol Hermionék lemennek Hagridhoz, az is annyira menőn nézett ki, hogy én voltam ott és én tudtam megnézni. You've given yourself quite a canvas to work with. I look forward to seeing what you do with the space. Na, kíváncsi, hogy még mit csinálok majd a szobában. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always Na, az pont kell nekünk amúgy. Mert hogy már találtunk unidentified gear-t, csak mondom. Na. Tehát ez akkor a helyi Descartes Kane. De jól nézett ki. És akkor ez a bagoly, ez az én bagyom lenne? Erről kíváncsi, hogy mit lehet itt csinálni. De jól néz ki.
És akkor ez meg a kijárat. És itt lesz majd a gyors utazás. Gyors utazás a szükség szobájába. I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. Mágiával készíthetünk tárgyakat. Konzsuráció. Hogy is hívják azt a horrorfilmet magyarul, aminek az neve, hogy Conjuring? Nem jut eszembe. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a Elég híres horrorfilm. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls. Démonok között tényleg. I did. Where can I find the resources I need? Azaz. Akkor most varázsolni fogok egy kis démonok közöttet. Mit szóltak? They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potion station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Na, megtanultunk konzsurálni. Akkor ezt is be kell rakni. Azt mondja, hogy lemegyünk oda. És ezt meg betesszük oda. Mondjuk oda. Na mindegy, oda nem akartam, semmi gond. El lehet tüntetni? Nem, nem lehet, semmi gond. Na. Tehát... Conjuring. Potion. Herbal. Utility és... Potting table és potion station kell nekünk. Ez nem az. Potion. Potion Station. Potion Station. Ez itt mindegyik Potion Station, csak az egyik az Scientific, van a Botanical, Electric és Gothic. Nem tudom, mi lehet a különbség. A kinézet? Wow! Wow! Ja, szerintem a kinézet. Ja, igen, igen. De király! Aha, ez a stílus. Hát amúgy legyen ez. Aha, és akkor itt tudunk craftolni potit. Azt mondták, hogy a maximát meg kell tanulnunk, lehet Invisibility, Focus, meg Thunder Brew potionünk. Tudunk olyan potion-t inni, ami vihart csinál körénk, és akkor stánolja az enemiket, meg damage-eli. Jó. És akkor kell még egy potting table is. Na, az úgy néz ki, hogy nem itt van. Hopping pot. Herbal. Aha, ott van. És akkor nekünk... Hát megnézzük, hogy melyiket akarjuk. Én ezt ide akarom tenni.
Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Ó, egyelőre csak itt ditanit tudunk ültetni. Nagyon kíváncsi lennék egyébként, hogy ez alatt a 10 perc alatt amúgy ez mégis így hogy működik. A 10. percben egy csettintése egy kinő, vagy 10 percig nézhetjük, ahogy nő a virág? Hogy működhet ez szerintetek? Deek segíteni fog nekünk a kérdések megválaszolásában. Mesélj nekem Deekről. He's been at Hogwarts longer than I have, and seems to know its every nook, cranny, and secret. We discovered this room together when I was a student. Deek has had a good deal of experience, both here at Hogwarts and at a previous post. I shall let Deek tell you more when he's ready. Jó. But again, you would be wise to listen to any suggestions he may have. Jó. Majd hallgatunk Deekre. Talán használhatom a Transfiguration mágiát bárhol? Can I use this type of transfiguration magic outside of the room? Conjuring and vanishing are strictly forbidden elsewhere in the castle. Tehát csak itt. Charms in place to enforce that. It would be exhausting to reverse the errors in both judgment and magic. Tehát ez csak a szükségszobájában lehet használni. Has its own rules. Köszi I szépen. will be sure to speak with Deek if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room. Na, aha, kapjuk a kollekcióba a dolgokat. Asztal, tükör, és kaptunk még egy levelet is. Sőt, még azt is mondják, hogy beszéljünk Weasley professzorral. Jaj, srácok. Mondom vagyok, hogy hagyjuk itt abban. Egyelőre hagyjuk itt abban, mert még tudnám sokáig nyomni. Wingardium Leviosa. It can be used to levitate objects for a short time. Once you've completed a few prerequisite tasks, do see me after class. A fokhagyma professzor szeretné, ha megtanulnánk a Wingardium Leviosát. Szóval, ha most nem hagyom abba, akkor sosem. Úgyhogy én azt mondom, hogy egyelőre ennyi elég. Egy 9 órát belecsúsztattunk most. Így az első nap. Ez nagyon zsír. Nagyon zsír ez a játék, srácok. Nem tudom, hogy ti mit szóltak ez. Brutális módon tetszik. Brutális módon tetszik. Az meg külön jó, hogy most már rájöttem, hogy kell transmogolni, és nem néz ki a karakterünk úgy, mint egy debil. Úgyhogy nem azzal telnek a cinematikok, hogy próbálok nem nevetni az alapkinézetünkön, mert hogyha az alapkinézetünk lenne, hát szerintem látnád. Tehát ezek a sapkák, ezek a cuccok vannak rajta.
Ja. Hát igen, haladnunk kellene még a main storyval, hogy feloldjuk a seprűt, feloldjuk a Flying Mountot, de már eljutottunk a szükségszobájába. Tudok-e nektek itt mutatni valamit? Itt vannak a completed questek, ennyi mindent már ma megcsináltunk. És még itt várnak ránk sidequestek, assignmentek, és a main questünk a map chamber. Tehát most már oda vissza lehetne menni. Nem, még nem lehetne visszamenni, mert ugye a könyvet meg kell csinálni. Úgyhogy Professzor Fénynek mesélnünk kell a map roomról. Úgyhogy srácok, jó farmolást a Twitch dropokhoz. Én holnap is korán fogok kezdeni, hogy csapathassam ezzel a játékkal. Most már hamarabb fogok tudni kezdeni, mert nem kell rákészülni, felkészülni az első alkalomra. Én rendkívül élveztem, remélem, hogy ti is. Ezt folytatjuk, és végig játsszuk. Aztán még az is lehet, hogy megcsinálunk minden küldetést. De alapból így szeretnék végigmenni a főküldetésem. Mármint a főküldetéseken. Meg néha azért megállunk nézelődni. Ámoldozni, bámoldozni. Úgyhogy nagyon szépen köszönöm, srácok, a figyelmeteket. Ez jó volt. Jaj, köszi szépen mindenkinek, aki itt volt. Köszi a támogatásaitokat. Harci Barack, Sensei, Tajti, Miss Clicker, Doki, Krokika, Geri, Szemánc, Balog. Nagyon szépen köszönöm, srácok, hogy itt voltatok. Legyen további szép napotok, estétek. Holnap akkor korábban találkozunk. És kaptok majd egy raidet, miután véget ért a stream, hogy tudjatok droppot farmolni. Na, sziasztok! És Gergő, nagyon szépen köszönöm a 11 hónapot a végén. A végén még pergethetünk szvegeket.
Na, köszi szépen mindenkinek a pergetést, és akkor itt van az a bizonyos raid. Na,